volt ez a boss. Ráütöttem egy... Oh my god! No scope, Kraber, headshot! Oda megy ezzel mondom gránáttal. Nem meted. 1v6 vagy... Oh! Mi? Injuről eldobtam az impactet. Szakkumpak, bLYYYPLAYS, és a Twitchről összeszközi. Oh! 6. Szép. De ott van még egy, nem? Balra fut le. Mekkora fejes kapott a jó is! What? Aim! Úristen! There it is. Oh, there it is. Oh, light him up, light him up. There's the other one. Oh, there you go. Can he connect? That's one. He has no life left. Can he connect on his next shot? Look at that. Kills. Just talking about. Sorry. Oh my god! Mit csinálhatok ezek? Melyiket? Úristen! Milyen gyere, Basi? Jó, hogy te arra mész! Oh my god! Te jó is! Jó, megvannak. Még egy! Hal? Oh my god! Egy hal. 2 hal. 3 hal. Az ég. Láttok még? No. Hal. HP-m. Hal, Sanyika. Úristen! Létezik ilyen? Fut el. Merre, balra? Sziasztok, közben halli mindenkinek.
lejöttem. Jó. Nice blind. Hal. A gyerekért, haló! Lőjétek mindenki! Szép, végre! Gyönyörű! Halt, Póni, hogy bocs! Ne! Mit kapott? Nem! Melyik nyert, nem tudom, hát vagy a kint volt. Látszik az. Na hely hó! Szevasztok, halli mindenkinek! Lobby képre váltatunk is át. Itt is volnánk újra. Csumi, sziasztok, miósak vagytok. Aztán Vuki, Dergos, Tertius, Tyupi, Barna, Erik, Walter, Tomkát, köszi szépen a hosszat rédet, szavaztok majd mindenkinek. Csumi, Levi, micsoda hype van, én is beszélek már ebbe a hype vonatba. Csak ez most másmilyen hype vonat. Aztán Valorant világbajnokság alsóági döntőhöz érkeztünk. A Twitch az értesítéseket lehet rosszul küldte ki, lehet, hogy még a tegnapi cím maradt ott benne, ezért sorry, hogyha valaki a 1 millió forintos Jimby-mes versenyre jött volna, az tegnap volt, az már véget ért, tehát azt véletlen nem írtam át, az rosszul lett kiküldve, de mindegy, a lényeg, hogy itt vagyunk, és nézzük Valorant világbajnokságnak az alsó döntőt, ami most fog elkezdődni hamarosan, pont egy reklám van, és akkor nézzük, hogy ki lesz a holnapi nap nagy döntőnek második csapata, vagy az OPTIC Gaming lesz, vagy a DRX lesz. Itt lehet látni ugye a mapokat, mindjárt itt lenyitjuk, mapvétót, tehát ez még emeletileg már megvan, tehát ezt befrissítjük, igen, ott is van. Tehát Bindon kezdünk, aztán megyünk Breeze-re és Fracture, lehet, hogy 3-0-nál már ez vége is lesz, ha nem, akkor azt kent és megyünk tovább a Heaven-re. Tehát itt lehet látni, hogy ez lesz a mai napnak az 5 pályát, tehát ez egy elég hosszú alsóági döntő lesz, ezt fogjuk most nyomni. Van, aki a helyszínről nézi, van, aki meg otthonról watchpartizza az egészet. Én nem vagyok a helyszínen, tehát én itthonról watchpartizom. Jó, itt mindjárt indul 27 másodperc, tehát addig meg tudjuk nézni az optikot. Optikot, igen. Mondom, így akartam megnézni. Kell nekem egyszer egy optik, igen, így van. Tehát az optik az ugye egy amerikai csapat, FNS, Victor, Crashiz, Jaj és Mard. Talán Jajnak van olyan statisztikája, ami még Tenznél is jobb, ami azért nem egy rossz szó, és akkor megnézzük a DRX-et, ez pedig egy korai csapat, Stax, RBZ, Buzz és Makó, és náluk 3 coach is van, az mondjuk azért kemény, 3 coach, mit csinál 3 coach? Nem tudom, de az érdekes. Itt optiknál 1 van. Jó. Ők ugye még nem játszottak, mert ugye az egyik a B csoportot nyerte, a másik a D csoportot nyerte meg. Hát kíváncsi vagyok, hogy most ebből mi lesz, ezt itt át is váltjuk, és akkor most jönnek be a csapatok, akkor a lehető legjobbkor érkeztünk ide. Hali kezdésnek ki ne száradj, köszi Sanyi az ivászatot, viszont vizem nincs, tehát gyorsan hozok vizet, és mindjárt jövök egyszer. Crashes. Arby.
Victor. Zest. Na, itt is vagyok, hoztunk vizet. Finesse. Műboldizsár, hali-hali. Mi újság? Milyen parancsot keresel? De csumi csuki esze, Barik, csumi protexe. Excuse me, szép napot, sok sikert mindenkinek. Hát, itt a 10 játékosnak kell itt sok sikert, akik éppen nyomatják az alsóági döntőt. Ha a Stream Elements bot sokat spammel, szóljatok, akkor állítok rajta, hogy ne küldjön olyan sokat. Jéj, az öreg, jéj. Szerintem ne PUBG verseny, az tegnap volt, az tegnap lement, csak a értesítés, ez rosszul ment ki sajnos, sorry, az én hibám volt. Elég sokat spammel ez a Stream Elements volt, de nem értem, hogy miért, mert amúgy nem így van beállítva. Színi az ember, hogy ez nem fog ilyen gyorsan spammelni, de annyit spammel, mint a fele. Jó, akkor úgy látom, egy fő coach van, a többi az külső coachok. Külsős coachok. Good luck, have fun. Good luck, have fun. És akkor itt most már egész sokan itt vannak. Most láttam egy képet, hogy Shroud, Tarik, meg Ethos is ott van kint. Edri Jones is kint van. DRX want to finally bring home a trophy for Korea for themselves. They've always been good. Kérdezz, nem játék akartok? Persze! Az úgyis csak Watchparty-t igazából hallgatóznunk kell megnézni a játékot, de bármi másról is lehet beszélni, igazából egyáltalán nem kötött ez a történet. Nyugodtan kérdezhet. Szia Kinga, hali-hali! Csumi Geri. Hogy vagytok, ott telik a hétvége? Soha nagyon fura ez a kameraszög. Fáradtam? Na, mivel fáradtál le, Buki? Csumi Csabi. Picit foltos a lelátó. Nagyon menő, hogy az összes optikus játékosnak a nyakában van egy ilyen kis nyaklánc. Koránkelésben? Mit jelent a koránkelés? 6-7-8? Én szerintem 9-kor keltem, pont jó. 11-ig takarítottam, meg rendet raktam, pakoltam, elmentem, vettem a telóra tokot, meg kajáltam, aztán most hazajöttem, Insta kérdésekre válaszoltam, és most már itt vagyunk. Egy gyorsan eltelt eddig a nap, és akkor ez egy maximum 5 órás történet lesz, itt lehet, hogy hamarabb végez, utána meglalazunk kifulladásig. Nem mindig ért véget az egyetemi előadásod, jó kis közgazdaságtani filozófia, szombat, pörög a szombati suli, nice, hát hajrá! Igen, az ilyenkor nagyon egész napos történet. Jön az új tuló? Nagyon profi, nagyon jó, imádom. Szia, nem lehet, hali-hali. Én tokot vettem? Sima extra. Átlátszó, meg szépes történet. Csak az a lényeg, hogy legyen rajta valami tokna, hogy van baja legyen. That is a crazy change up here for DRX. It's a comp that a lot of people have been willing to play with that double initiator, put kind of the pressure on to your race, but praise for Buzz. Excuse me, nagyon fontos, hogy ne telefonról próbálkozzál feliratkozni, mert telefonon egyrészt drágább is, meg ott nem úgy működik. A Twitches alkalmazáson belül valami token rendszer van, hogy tokeneket kell venni, és abból tudsz feliratkozni. Tehát telefonon nagyon furán működik. Csináld azt, hogy Chrome-ba belépsz, asztali nézetet kérsz, és akkor max úgy tudod megcsinálni azt, hogyha telóról akarod megcsinálni, akkor hogy telóról úgy csinálod, mint a gépen lennél, és akkor Chrome-ból az biztos meg tudod csinálni a feliratkozást, vagy laptopról, tabletről, gépről biztosan működni fog. Tehát a telefonos, iPhone-os, iOS-en a Twitch ott valamiért az App Store miatt másképp van megoldva a sztori, és ott lehet, hogy ott azért valami elcsúszott. Csumi Kartali, Mizu, hogy vagy? Csá. Kinek szurkolok? Hát, hogy őszintén legyek, mert európai csapat nincsen, tehát már senkinek. Megnézzük, hogy ki lesz jobb, aztán a gyengébb csapatnak, nem tudom. Én az európai csapatoknak szurkoltam, de ők már sajnos kiesett mindenki. FPX jutott el a legtovább, ők végeztek a 4. helyen, utána alatta egy kicsi a Fnatic, és utána alatta meg a Liquid, ha jól emlékszem, igen. FPX, Fnatic, Liquid. Európai csapataink kipotyogtak sajna. Hogy vagyok ma? Minden király.
Minden király lehető legjobb. Várom már a hétfőt, hogy menjünk Görögországba. A LOL döntőre, hiszen ahhoz már készülődök. Minden jó nézek egy kis Valorantot. Mondod? Jó, hát teszed itt. Most már, hát én nem tudom, hogy mi lesz, ez már ugye itt a top 4 csapat. Olyan beteg playek lesznek szerintem itt, hogy csak na. Látod pörögni a Warzone? Néha pörög, igen. Nem tudom, újkodott nézted az eventjét? Kíváncsi vagyok arra is, hogy az is milyen lesz. Pont ugye most van a bétája, meg most lesz a bétája, de hát pont ugye görögbe leszek, nem nagyon tudom meg kipróbálni, de mindennel is játszogatni kell egy kicsit. Nézted? Az a baj, most még csak konzolról lehet kipróbálni, aztán konzolról nekem az elég ilyen. De majd ugye PC-n is van szeptember végén, de hát akkor is még pont kint vagyok. Na nézzük! OPTIC pushol ára, ahogy látom. Inzomból árás lesz. 3 van a DRX-től. Most befoglalták azt a lámpát. Makó ki lett kergetve. BT-számmal meg mert tegnap 120-as FOF mercen megy. Nice. Fullos. Csak most lesz új Warzone is? Vagy én ezt most nem vágom pontosan, ez hogy van, segíts már nekem. Bombát még nem rakták le. 5v4. Nagyon várják, hogy mindent kidobáljanak, hát igen, valószínűleg ezeket várták. A flash az szép. Dani, a Warzone nem lehet úgy pörgetni, mint a PUBG-t. A két játék az teljesen más. És még mindig nem rakták le a bombát, inkább átmennek B-re, mert már tudják, hogy mindenki itt van. Egy 3v4, let's go. De plantálnak, aztán nézzük, hogy védik be. Brima szalad ki elbóba. Ebbe belenézett. Az öreg jobb klik. Az öreg jobb klik. Amúgy ez elég kemény volt. 9 HP-val élte túl RB barát. Szép, de DRX-nek. Első karika meg is van, very nice. A Warzone az betog idegrendszer kár? Nem feltétlen. A Warzone-ban az a baj, hogy nekem nem tudom az a játék, túl gyors, túlságosan dara, túl sok segítség van, mert ott van az UAV-tól kezdve mindenféle cucc, amivel látod, hogy pontosan hol van az ember. Ott vannak a perkek, a Dead Silence. Nem tudom elkezdeni, hogy ez kompetitívben hogy működjön. Nagyon fura nekem az a játék. Főleg úgy, hogy a kompetitív az régen úgy működött, hogy public hand volt. Csak derálnod kellett mondhatni agyatlanul. A custom meccsek nem tudom, hogy néznek ki, vagy ezek le vannak-e tiltva. A Warzone-ban nincsenek nagyon hangok, nincsen recoil, ott van az aim assist, tehát így ez már túl sok olyan tényező, ami miatt nem is akarok vele kompetitíven játszani. Más loot rendszer lesz, meg a Warzone 2 lassabb lesz. Király. Az király. Ez custom végre saját kóddal, szóval most meg össze custom is. Hát végül is egy 4 év alatt ők is összehozták. Na, a bombát viszont le tudta rakni elég gyorsan az OPTIC. Nézzük, hogy a DRX hogy fog ritékelni. Egész szépen fél lerakom már megvan nekik. Ez egy jó Viper fal. Próbálták, de nem jött össze, nice. Hát egy fegyót elhoztak legalább, nice. Hát nyugi kartod, mert mondom, a PUBG-ben is olyan dolgok még mai napig nincsenek benne, amiknek már így alapból benne kellett volna, hogy legyenek, meg konkrétan a játék indulásán nem alapból benne kellett volna, hogy legyen. De Warzone is hibázik, PUBG is hibázik, mindenki hibázik. Csak én azt nem értem, hogy a játékok miért nem tanulnak egymástól. Van egy jó dolog, Apex behozta az újraéledést, Fortnite instant átvette, már egy hét múlva ott is újra lehetett éledni. PUBG még azóta se rakta bele. Egyszer belerakta, de az szörnyen rosszan, tehát hagyjuk is. Amit ott a Tégón csináltak, az nagyon fura. Közben Szabi, nagyon szépen köszönöm, 56 000. hónapot, nagyon szépen köszönöm, mert ilyen régóta itt vagy a Barik között. Újság, hogy pörög a meló. Csumi.
Na nézzük, első fegyós kör az optiknak, és 3 vandál van, 2 fantom. Oké. Megpróbálta. 32 HP van Buzznak. Vipernek 6. Ez amúgy... Az amúgy para. És ez megint olyan 30. születésnapot fogtok ünnepelni? Na, boldog születésnapot akkor, Szabi. GG! Level up. Nem mondod, Spectre-vel lekenik. Spectre-vel le lesz kenve az optik csapata. Az mondjuk annyira nem jó az optiknak szerintem. Hoppá. Hisz a Volkonnak húkába. És farkassal beugrunk. Jönnek a füstök a Brimtől ide. Viper line-upok jobbra-balra. Az amúgy jól... ide nagyon szép line-up volt az oda. Jó. Most jól megjátszották a spellekkel. Hát itt, hogyha meg tudja ölni a bombásot, akkor nyerik a kört. Hát ugye a néd miatt, ugye ez le lett tartva, de hogyha ezt a nédet jó helyre dobta volna, akkor ki se kellett volna mennie. És akkor a néden megnyerte volna a kört, de hát ez túl néz lett volna füstön keresztül. Nem neked van, de átadod ünnepelt neki, ja? Nem, vagy neki boldog születésnapot. Valakinek úgyis születésnapja van, ja. Szép. Ja, de mondjuk bentre rakta le a bombát, de nehéz lett volna nédelni. Szép volt, szép volt, szép volt. Na nézzük. Mondjuk azért sok fegyót buktak. Vipernek van ultia. Nézzük a Viper az ultit, az hova tervezi. A CT-knél Fade-nek van ultia. Fade viszont án van hátul a 3-as mögött. És a spotok vannak itt letartva. Ezek a timingok, hogy pont nem veszik észre. Azt hiszem, oda akar... Ide akar beultizni. Az kemény. Az kemény. And Ye has just found the pick with the late backstab in showers, takes out Buzz, and they spot Mako. Mako's been spotted as well. It's going to be potentially a pincer happening. Azért ott kapta a damot belőle. Kapta a damot belőle. 4-1. Hát ez ennyi. Ez ennyi. 2-2, szép. And this does give us a chance. Ez egy jó Viper ulti volt ezek szerint. Próbálja lementeni. Hát még 1-2-t el tud majd vinni. Csumilokren, nagyon szépen köszi a Twitch Prime-ot, neked is 13 000 hónap. Bent is van már a zsebbe. Let's go! Nézed a legbajnokságot? Követed az eseményeket? Mely csapatnak szurkolsz? Köszi, még egyszer. Na fut is rácok, majd berobbantok. And try and retake B by prioritizing hookah control. That's not what DRX are going for. No. Stax is almost always playing a B long. I think he has done every round. And this showers pressure is getting distracted. Nem lövi el Stax magát, hogy merre van, azt mondja, nope, az az én titkom marad. Jó, vannak ulti, egész sok ultink van már. Csumi Szabi, heffen a szünnepi bulihoz. Azt mondjuk, ez egy kemény fejes volt. Általam követett csak a Liquid? Hát ja, én is ugyanígy voltam vele, hogy Liquides meccseket próbáltam, meg ugye az európai csapatoknak meccsét próbáltam közvetíteni. De most már nincsen, sajnos egy sem. CT-knek Viper ulti, Fade ulti, Astra ulti.
támadóknak viszont Raze ulti, Sky ulti, az azért be tudnak robbanni, úgy van. Ha váltottál le 60 Hz-es monitorról 144-re állom, very nice, GG fűszál. Világ legjobb dolga a 60 Hz-ről 144-re váltani. Ez jó kombó lehetett volna. Az jó is lehet akár. 2 HP. Ez ki lett szentizve. Hát igazából ugye a DRX azért nem fog itt ultizgatni, mert ilyen kis half-byte nyomatnak. Soti megmond el lett így hirtelen. Ez itt leves. Sorry közben. Rámennek. 2 HP-s dezertes. Hát Zesznek kell kinéznie. Hát az ennyi. Very nice, GG, szép volt. Legjobb dolog a földön, te sosem fogod elfelejteni, azt tuti. A 144 Hz az legjobb dolog a világon. 60 Hz után tényleg elkezded mozgatni az egeret. Más világ konkrétan. Az öreg Bukinen csak nem hiszi el. Megrendelted már, vagy? Honnan nézed? Használtan újonnan? Ki akarják tolni a izét? Ebből mi lesz? Kövi hónap? Nice. Szép, egy elég is volt valószínűleg nekik. Szép bekken. So much aggression and Mako didn't invest the right pit, choosing to play that one safely. Now that they've got Ye posted up, they could go and pressure back towards B, but not feeling like it. This is just going to be an A exec pretty early on. Just trying to take the fight. Viper utility catching a little bit unaware there. Showstopper across the map. No, that's Victor. Making names once more. Bejönnek, ahogy látom, elég szépen. Mondjuk most Mako egész jó pozícióban van, csak nem nagyon van HP-ja. Főleg leves. Így meg főleg leves. Úgy meg még inkább. Oh! Ki tudott ugrani belőle, ez nice. Hátra balkolnak, ez ennyi volt. 144 Hz és 165 Hz között mennyi a különbség? Hát most Hz számban meg tudom mondani, hogy mennyi a különbség, de azt érzésre nem fogod észrevenni, tehát ezt szabad szemmel nem látod. 140 fölött már annyira folyamatos az egész, hogy ott már nem lesz akkora különbség úgysem, mint 60 Hz-re 144-re váltani. Köszi Ranked, igen, én is ezt akartam írni, de mondom, nem gonoszkodok. De ja, igazából a kérdésre ez a válasz. De azt szabad szemmel nem látod, az nagyon kevés. 144 meg 240 között is azért csak akkor látod, ha tényleg egyik helyen 144 FPS-et van, a másiknál 240, hogy egy nagyon picit folyamatosabb, de 240 Hz-es monitorra csak akkor ruházzál be, hogyha te olyan játékokkal játszol, van 240 FPS-ed egyrészt, másrészt profi szinten akarsz játszani, vagy több mint hobbinek az egész, mert versenyekre akarsz járni. Amúgy, ha ilyen dolgaid, gondolataid nincsenek, bőven elég a 144 Hz is, tehát azt mondom, azért a 60 Hz az, nem azt mondom, hogy ciki, de ha te tényleg rendesen akarsz játszani, az kell a 144. Fnatic szurkolók vannak? Megkérdezhetem, hogy ők hol vannak? Mert a Fnaticosok már nincsenek itt egy pár napja, de nem baj. Tehát ami legjobban észrevető, az a 60 meg a 144 között van, ez így van pontosan. Aztán itt mindenki kapott ilyen táblát, hogy tudod írkálgatni. Milyen érdekes, amikor mi voltunk kibavazza a Kopenhágában, mi nem kaptunk ilyen táblákat, hogy írkálgassunk jókat. Vagy akkor lehet többször benne lettünk volna az adásba. Na nézzük! Nézzük, EVGA Barik, követted itt a dolgokat? Melyik csapatnak szurkolsz, hogy már elengedted a Valorant kezét? OPTIC-nál nincsen egy ulti se, védőknél van 3 ulti azóta is, ugyanaz, hogy nem nyomták el. Mégis van a spray, én is megkaptam magamtól a sprayt, yes. 144 vagy 155 Hz-eset veszel 60 Hz képest, az is szokatlan lesz.
nem szokatlan lesz, hanem 60 Hz-ről 144 vagy 165 olyan szintű fejlődés lesz, hogy úristen, a szemed az sírni fog az örömtől. Lesz Warface? Nem, azt sem tudom, mi az Milán. Stax, ott elég jó open-en szaladgált, haló. Hoppá. Nézzük be, pusoltak B-n. Volkanak vissza A-ra. Hárman még ott maradtak A-n. Ebből mi lesz? Egyedül van B-n. Ezt a húkát azt nagyon leklírelik, ahogy látom. De majd ez itt azért finom lesz Viktornál. Mögött elmegy, úristen! Az igen. Azt a rézult itt egész gonoszan kibételte. Nice. Valentin, amit írsz, amúgy ez pont, hogy nem igaz. Tök mindegy, hogy milyen géped van, nem kell a 144 FPS kihajtanod, úgyis tökéletesen látni fogod a változást, mert ha már csak az asztalon mozgatod az egeret, akkor is gyönyörű, szép és folyamatos az egér, nem akadozik, mint egy, nem tudom, bármi. Tehát már a böngészés az internet az is 1000-szer jobb lesz, meg szebb lesz, és ugye az a lényeg a monitoroknak, hogy van AMD FreeSync, meg Nvidia G-Sync. Ha olyan videókártyád van, ami ezek között jó, és ezeket ismeri, az arra jó, hogyha nem 144 FPS-ed, hanem csak 100, akkor ugye a hercet 100-ra leveszi automatikusan, és úgyis 1000-szer jobb a történet, tehát mindenképp jobb egy 144 Hz-es, mint egy 60 Hz-es. Nem tudsz olyan dolgot mondani, amiért a 60 Hz-es jobb lenne. Semmibe se jobb a 60 Hz. A 60 Hz az egy 1000 éves dolog, 144 Hz, srácok. Minimum mindenkinek. Minimum. Azon belül 1 MS. Azon belül nézd meg, hogy a videókártyád milyen csatlakozók vannak, olyan legyen a monitorodon is. Meg nagyon fontos, hogy nézd meg, hogy milyen állványa legyen, hogy ne zavarja a billentyűzet tartásodat, ha te nagyon így kiforgatod, de akkor max veszel hozzá egy monitor állványtartót, és igazából ennyi, más nem kell. Ennyi. Ennyi. Na, épp akartam mondani, hogy a DRX-nek már a világ összes ulti ott van, egyiket sem nagyon használgatták el. Most azért elhasználták. HDMI mindegyik kártyán van már köböl? Hát ja, van. De a HDMI az annyira nem meta, mert a DisplayPort a legjobb. Tehát DisplayPorttal tudod a legjobban ezeket megcsinálni, mert a 240 Hz HDMI-n át sem megy például G-Sync-kel, tehát arra DisplayPort a legjobb. Tehát ha van DisplayPort a kártyádon, meg a monitoron, az a legjobb. 360 Hz meg a next level. Én szívesen kipróbálnék egy 360 Hz-es monitort, az Alienware-nek pont van egy. Kértem is tőlük egyet tesztelésre. Nem tudom, hogy megkapom-e, de mindenképp kíváncsi vagyok rá, hogy az milyen lesz kipróbálni, aztán meglátjuk. Pénzkidobásnak nem hiszem, hogy pénzkidobás lenne. Miért lenne pénzkidobás? Fejlődni, fejleszteni, haladni a korral. Pont az ilyen dolgok miatt jöhetnek ezek létre. Tehát szerintem egyáltalán nem pénzkidobás, de... Hát úgy látszik, hogy a DRX le tudta hozni az első 2 kört, utána meg megpihentek. Túl sok a profik szerint is, hát jó, attól lehet azt úgy használni, hogy 240 Hz-en legyen, de mondom, én is kíváncsi vagyok, hogy milyen egy 360 Hz. Szívesen kipróbálnám, hogy milyen értés szóval játszom. Neked az van meg, vagy vele elégedve? Már mint milyen? 360 Hz-ed van? Melyik monitorod van? Készül majd belőle videó? Hát a kapok tesztelésre, akkor mindenképp lesz róla videó, igen. Akár még profi azt mondta, mindegyik visszaváltott 240-280-ra. Hát nem sok játék tud fix 360 FPS-t, igen. Hát én is kíváncsi leszek, hogy mikor kapom meg azt a monitor, de lehet, hogy is idén kapom meg, csak jövőre, tehát az meg azért bőven odébb van. Úgyhogy saját zsebből nem tudok kifizetni 400-at, hogy megvegyem magamnak.
Jó, az optika amúgy elég szépen felállt ahhoz képest, hogy milyen rosszul kezdett. Hát Lokren azért... Az emberek addig tudják azt mondani, hogy 60 Hz jó nekik, amíg nem próbálták ki a 144 Hz-et. Egyszer kipróbálod a 144 Hz-et, utána soha többet nem akarsz 60 Hz-en játszani. Aki nem ezt mondja, az hazudik. Yes, Valentin, ez is igaz. Közben mindjárt boton állítok ezen a Stream Elements boton, hogy ne spameljen annyit, mert nagyon zaklat itt a cseten. Hoppá, szépen a dobozt. A DRX-nek ami megint nincsen pénze, tehát kis dezertekkel lövöldöznek, stackeltek 4-en, de az optika, hogy látom, B-re fog átrotálni. Aztán túlságosan furcsáig a csendet. Na, pörög a line-up. Megy hátra rakóra, a másik meg jobbra be a izébe. Lyukba. De ez a pozi... Hoppá, hoppá, ebben mi lesz? Ez trükkös volt itt azért. Wow! Azért mondom, 3v3 visszajöttünk, mikor beleszaladt. Ez amúgy az képest egy Dezieko. Hoppá! Hoppá! Ez még hozható konkrétan, ez a Dezieko. Mondjuk ott a kettő jönnek, hogy nem biztos. Bakker. Hát ez amúgy elég közel volt. Nice try. 60 Hz-en játszol 9 éves korod óta, nem igazán volt lehetősége nagyobbra váltani még. Egy kismerősödnél játszottál 120-es motoron, hát ahogy bemozdítom az egeret, elolvadtál, amikor visszajöttél elő, majdnem elsírtad magad. Ennél jobban ember nem tudja leírni a 60 Hz és a nagyobb hertz különbségét, ahogy most Valentin tetted. Ez pontosan így van. Vártok egy gyors altabb, a boton állítok egy kicsit, hogy ne spammeljen annyit, és mindjárt váltom vissza a képet. De ez amúgy tökéletesen így van, ahogy mondod. Én is ugyanez volt velem is. Ugyanez volt velem is. They did get value out of the short push though previously. And it looks like they might be going for something similar again. Yeah, maybe a bit of a triple play. They are just facing it. A lot of bodies looking in that direction. Still not too much. Try and push back any potential B hit. That triple face does come out with the goods. A bit too bold there from FNS. Instant showstop. Here's the response. How did he not die? But RB is cleaned up eventually. Sorry. Kicsit lemaradtunk egy-két ultiról, de picit mókoltam a bottal, hogy ne spammeljen annyit. És pont az a kör, amit a DRX megnyer. Mindegy, most visszanézzük a replaybe. DRX azt mondta, most már elég. Nem adunk több kört nektek. Nézzük, mire maradtunk le. Uff. Hát amúgy nem is értem. Az öreg korai Watchparty felrobbannak ott. Lehet YouTube linket küldeni? Nem vagy feliratkozó, és sajnos nem tudsz. De Discordon beküldted a chat szobába. Szia Bláj, 67-es monitorod van, de lehet váltanék 144-re. Milyen monitort ajánlanék? Olyat, ami 1 MSS. Onnantól kezdve bármilyet vetsz. Bármi, ami szimpi neked. From DRX over on B-Lock. And Mako contains. He's the only player on it. The sole player anchoring it down. Solo player és píkál. De elég kemény, meg elég bátor. Miraptor. Jönnek át ketten. 3v4 lesz itt. Hopp, hopp, hopp. Az picit mellé ment. Still a minute on the clock. It's going to force out a bit of that util, but a boom bust destroyed so quickly. Yay! A lot of freedom being showcased to this guy with a torn force in his hands. He wants to take the shot, and he does. Leg. One of his opponents. Zest going to be walking away with a bit more than a bruise. Ajaj. This bit laid down is going to make this one a bit more favorable for OPTIC. Yay holding a close corridor. Just trying to take the shot here with a nightfall. Bit of a jiggle. He has no sound juice to work off on. And now the entire kitchen sink just Kinek szurkolunk? Hát, most van, hogy már senkinek, mert európai csapatunk nincsen, de hát
És jelenleg a DRX van rosszabb helyzetben, ezért most nekik szurkolunk, hogy visszajöjjenek. Mindig egy gyengébb csapatnak szurkolunk. Most a DRX van lemaradva picit. Nem, úgy visszahozzák ezt 5 hétre, ahogy látom. 50 000 alatt? 50 000 alatt nincsen 144 Hz monitor. Szerintem a legolcsóbb is ilyen 60-70 000 környéke. Boom. Wow! A Mako gyerek! Hát ez elég nagyot rakott most. Az szép. Ez gyönyörű volt. Wow. Gigi. Gigi. Na, 54 000 te tudtál akciósan venni monitort, akkor lehet vannak már jobb akciók, amikor én néztem, akkor még nem nagyon voltak ilyenek. És mi Krisztó? Nice. A gyereknek valami optikus felirat van a izén, a papírján pedig korábban csücsül. Ez kemény 2v2 fürdőér. Kedvenc? Hát nekem a Liquid volt, ők meg kiestek. 3 éve 42 000 vettél egy Novo 144 Hz-et, nem mondjátok komolyan, ilyen árak vannak? Akkor srácok, akkor nézzetek szét, írjátok be 144 Hz, egy MS, amit kiad. Abból bármit vesztek, az jó lesz. Hát mondjuk lehet, hogy ilyen Black Friday-ekor nagyon jó akciók vannak. Azt mondom, hogy megéri kihasználni. Emagon van fent egy 51 000, de nem IPS, nem ajánlod. Nem tudom, hogy IPS-es legyen, ez se IPS-es monitor, és mégis tökéletes. Ja, Kristóf, itt nem szurkolok senkinek. Semmi extra. Semmi extra. Jók ezek a Viper mólik amúgy. Akkor mondjuk vannak 60 000 forint környékén nagyobb herces monitorok. Srácok, szép, akkor lehet válogatni, nyomassátok. Go for it, go for it. De szép ez a flash, gyönyörű. Neked nagyon bántja a szemed, hogyha nem úgy nézel, akkor az egyik oldal vagy egy tetes sötétedik folyton. De hát, hogy tudsz úgy ülni, hogy a monitoroddal ne legyél szembe? Tehát ha egy gép előtt vagy, akkor a monitor előtt vagy. Nem leszel egyszer 2 méteres, meg egyszer alulról nézed, tehát nem tudod olyan szögből nézni, hogy rossz legyen. Tehát ezt nem tudom elképzelni. Tehát ez egy fizikai képtelenség számomra, hogy ha úszom monitorod előtt így, akkor az jó lesz. Azt nem fogod teljesen más szögekből nézni. Hát, ha mondjuk így azt mondod, hogy fekszel a székbe, akkor biztos engem is zavarna, de én ilyeneket nem csinálok, tehát nálam ilyenek nincsenek például. Tehát igen, a monitorok közötti panel különbségek, az egyik az például, hogy az IPS tök mindegy, hogy milyen szögből nézed, azt ugyanúgy fogod látni. Még egy másik panelt, ha már oldalról nézed, akkor már nem látod, mert ilyen teljesen más lesz a színek, hogy ilyen full kontraszt lesz, stb. Tehát én... Hát max akkor Valentin annyit tudsz csinálni, hogy a monitort egy picit így lentebb forgatod, és akkor hát ha úgy, ha fekszel, akkor is úgy is jobb, de igen, így értem be, hogy mit mondasz. Én ilyeneket nem csinálok, hogy alulról nézem a monitort, de amúgy vágom, hogy mit mondasz, de... Én így ülök, így nézem a monitort napi nem tudom hány órába, én nem szoktam elfolyni a székbe, de simán van, aki elfolyik. Mondjuk most a legolcsóbb árukeresőn 240 Hz-es 90 000 azért, az elég drága. 240 Hz-es monitor 90 000 elég drága? Ne viccelj meg velem, hogy lenne drága? 90 000 forint? Tudod mi a drága? 1 millió forintos videókártya, az drága. 90 000 forintért 240 Hz-es monitor, egyből venném, ha nem lenne. 144-hez képest? Hát, haló, 144 Hz-es monitor 50 000 ér? Ne viccelj már. Ingyen van az is konkrétan, az is olyan olcsó. 150-nél kezdőnek a normálisan használtok? Hát attól függ, mire használod, mert egy grafikus... Ó, igen.
Nem tudom, nézitek, hogy milyen... Mi? És ezt látjátok? Hát az órával, lő, vagy ez mi? Az így játszott a pali. Hogy? Nem lenne már szemem. Mondjuk volt szemüveg rajta. Te jó Isten, de közelült hozzá. Úristen. Ezt most nagyon kiégtem. De nézd meg, ők sem nyom... Talán nála volt legközelebb. Mi volt az? Hát az nagyon közel volt a jó Isten. Mi ez a taktika? 5-en megpussolják a izét? Igen, ez is finom lesz itt. Szevasztok közben halli mindenkinek. Hát mondom, 100 000 ére egy 240 Hz-es monitor nem drága. Ezt nyugodtan megvehetitek. De mondom, igen, azt akartam mondani, hogy attól függ ugye... Szabados írta, hogy 150-nél kezdődnek a normális, csak attól függ, mire használod. Ha valakinek csak az kell, hogy nagy legyen a képfrissítés, meg egyemes, akkor tök mint, hogy milyen színe van, nem a színét fogod nézni úgyse. A gamer úgyse a színét nézi, csak legyen gyors, folyamatos. Puff, annyi kell. Egy grafikus, meg valószínűleg a színeket fogja nézni, meg a színhelyességet, stb. Ő valószínűleg igen, ő 300, 400, 500-ért fog monitort venni. Egy gamernek nem kell, hogy 150-nél kezdődjön, neki simán jó a 60 000-es kiszotyi is. Egy a lényeg, a 60 Hz-ről váltson mindenki, mert az nem. Írjatok a Jézuskának üzenetet, hogy 60 Hz-ről váltani szeretnétek, aztán karácsonyra megleptiteket 144-essel. Lehet a bLYYYPLAYS is talán hozni fog 144 Hz-es, 245-es monitorokat, de hát ezt ki tudja, majd meglátjuk, hogy mi lesz. 60 Hz-ről 75-re, az semmi, az felesd el, az nudli, azt nem veszed észre. Az olyan, mint a 144 meg 165, az nudli. Az semmi. Csumiterier, hali. Adok rá egy kis hangot, mert itt halkabbra vettem a beszélgetések miatt. Nagyon gyorsan a DRX-ön betámadta az első kört, 6-7. Most ugye a DRX az rávett, USP Spectre, Bulldog, Vandal, Phantom, mindenből is vettek egy kicsit. És ahogy látom, az OPTIC meg klasszikkal Kenny. Mindenki klasszikozik. Gépet is, ami 240 FPS-től. Igen, az már egy fokkal drágább történet. Mondjuk attól függ milyen játék, mert a Valorantban ez egész könnyen megvan. Azon után vették 120-at és álom volt. Ez így van, Ákos. 360 Hz megéri? 360 Hz-et még nem próbáltam, de szeretnék. Az, hogy megéri, azt nem tudom. Még fogni se fogtam 360 Hz-es monitort, meg látni se láttam, tehát nem tudom elképzelni, hogy ez milyen lehet, de nagyon izgatja a fantáziámat, hogy jó lenne kipróbálni. Aztán lehet, hogy az már túl sok lesz, lehet, hogy azt nem látod, nem tudom, mert árba amúgy nem drága, meg tudnád venni, ha egy jobb 240 Hz-eset veszel, annyi egy 360 is, de passz. Passz. Ha kapok egyet tesztelésre, megnézzük. Amíg nem, addig nem tudok róla nyilatkozni, tehát erre nem tudok neked válaszolni, special, sajna, sorry. Hát de fűszer lesz, mi alapján mondod, hogy a 360 az már beteg, semmi értelme? Hát biztos van értelme, hogy ne lenne értelme. Ez olyan, mint azt mondanád, hogy a 3090 videókártya beteg, annak semmi értelme. Lehet, hogy neked nincs értelme, valakinek biztos van értelme. Tehát hogy ne lenne értelme? Messze megvan annak a piaca, akinek van értelme. Lehet, hogy ez akkor ezek szerint nem te vagy. Árpika, hogyha ilyen a szitu, akkor inkább vele foglalkozzál, ne a streamet nézd. Beszéljétek meg a dolgot. Kitartást. 240-ről 360-ra váltani nincs értelme? Ennek megint nincs értelme, ennek a mondatodnak se sajnos fűszál, tehát mi az, hogy nincs értelme? Ugyanazt tudom elmondani, neked lehet nincs értelme, de egy profi e-sportolónak, akinek minden milliméter, pixel számít, minden számít, neki igenis van értelme. A Lower Final az a harmadik, negyedik helyért megy. A Lower Final az azért megy, hogy ki az, aki bejut a döntőbe. Aki ezt megnyeri, az megy be a döntőbe. Aki itt kiesik, az a harmadik hely. Tehát ez igazából
már a harmadik helyért megy, ha minden igaz. Tehát aki itt veszít, az a harmadik, negyedik hely, aki nyer, az meg jut be. De akkor igazából, ja, amit írtál Mr. Stylet, ja, pontosan. De aki itt nyer, az nem a harmadik lesz, hanem az a döntőbe jut be. Szia Réka, hali. Misák, hogy vagy? Hát Árpika, mi lenne, hogyha te hívnász fel, és akkor nem kell erre várni? Hívd fel, te aztán beszéltek meg. Egyszerű történet. Tehát így vagyunk Mr. Silent, mutatom, így egyszerűbb a sztori. Tehát úgy van, a negyedik hely az FPX, harmadik hely ennek a mesnek a vesztese, és aki ezt nyeri, az meg ugye ide jut be. Tehát itt van az ágrajzunk. Itt van a felső ágon a Loud már bejutott a döntőbe, az OPTIC meg a DRX most játszik, tehát aki itt nyeri, az megy ide. Ennyi a sztori. Kicsit kőgősen vagyok, de mert jössz ki belőle, elkapattál valami nyavaját. Ajjajjajjajjaj, az nem jó. Jobbulást. Itt minden király szerencsére. Nézzük a Valorant világbajnokságot, aztán meg pörög a LOL gyakorlás, mert ugye hamarosan megyünk Görögországba másfél hétre. Nagyon sok tennivaló van. Nagyon várom már. Kíváncsi leszek, hogy milyen lesz másfél hetes LOL verseny Görögországban. Amúgy még el sem hiszem, még most se bakker, hogy már hétfőn 6-kor megyünk, de nagyon beteg, nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Minden nap van egyszer egy ilyen? Hát Árpika, akkor lehet váltanod kellene, mert az akkor annyira nem jó. Az úgy nem egészséges, ha minden nap veszekedtek. Szerinted az egyszerre sok lenne, 60-ról játszol 120 és már szokatlanabb, 44-e megfelelő, bemelegedni, aztán 2-3 évig váltani? Nincsen semmi ilyesmi. 60-ról váltatsz 240-re, nincs jelentősége, nincs olyan, hogy nagyon sok lenne. Simán váltasz 60-ról 240 Hz-re. Tök mindegy, hogy most 240 vagy 144-re váltasz, mert így is úgyis fura lesz, szokatlan lesz. Félig meddig újra kell tanulod játszani, akkor azt ne játszd el még egyszer később is. Ezt már lerakja pedig, ha belehal akkor is, tudom, hogy nem hal bele a izétől, Szecseltől. Fán volt tegnap újra PUBG versenyeden nyomni? Hogy ment Mr. Stylet, mert láttam a nevedet, hogy ott vagy, de már pontosan nem emlékszem rá, hogy végeztél. Hoppá, ez félig. Szóval félig fel tudtam volna szenni, maybe. Az a Viper falon itt nehéz átmenni. Úristen, mi van itt, te jó ég. Na, Zedré, amúgy ez is teljesen jó taktika. Összeveszek akkor egy finom forró csak és újra lábban. Good luck a versenyed, elég komolyan hangzik. Lesznek közvetítések onnan? Lesznek elméletileg. De még pontosan nem tudom, hogy lesz, mert most úgy van a sztori, hogy kimegy, 6 ország, 5 bejutott játékosa az. Akárhogy nézzük, az 30 ember lesz ott kint. 30 ember lesz ott kint, de amikor utoljára beszéltem a Riot és Csókával, azt mondta, hogy csak 10 számítógép van. Nem tudom, hogy fogják elosztani azt, hogy mindenki ott legyen. Egy biztos, hogy megpróbálnak több gépet szerezni, hogy ne csak azok tudjanak streamelni, akik éppen versenyeznek, mert valószínűleg a versenyen lehet, a versenyt tudod majd közvetíteni. Utána viszont elméletileg amúgy volt egy olyan, hogy amikor nincsen verseny, akkor streamelhetünk. Én szeretnék majd onnan streamelni akkor is, amikor nincsen verseny. A versenyt is szeretném streamelni, meg lesznek olyanok, amik ilyen offline aktivitás, ami azt jelenti, hogy ki kell mennünk majd, és egy ilyen survivor-ös verseny lesz, ami nem tudom mi lesz, valószínűleg valami ügyességi feladat a strandon, és azt is lehet majd streamelni. Azt még nem tudom, hogy, mert eszközt nem hiszem, hogy adnak hozzá. Nekem van telefonom, de kint nem tudom, milyen net lesz. Tehát sok mindentől függ a sztori, amikor lehet streamelni, én szeretnék streamelni végig. Az előjelek alapján ez inkább buli lesz nektek, mint verseny. Biztos, hogy jó lesz? Hát, amit én észrevettem, sok országból, akik bejutottak, kiderült, hogy mert bejutottak, Görögországba kellene kiutazni, visszamondták, mert vagy nem tudnak, vagy nem akarnak utazni, ezért az adott országnak a híresebb streamereit meghívták, akik lehet, hogy hölgyek és lehet, hogy dekoratívak, de nem annyira jól loloznak,
és nagyon sok csaj van, akik nem biztos, hogy azért lettek meghívva, mert loloznak, tehát így egész jók az esélyeink, mert nálunk 5-en vagyunk, mind az 5-en lolozunk, tehát kíváncsi vagyok rá, hogy milyen lesz, akár meg is nyerhetjük az egészet, tehát nagyon fullos lenne. Ja, tehát nálunk nagyon jó optimális a történet, főleg úgy, hogy mindenkinek megvan a saját lénye, ugye AK van miden, Paresz jungle, fejes top, én AD carry, Anywhere meg ugye support. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Nagyon várom, mert mondom, mi nyerni megyünk, aztán bízom benne, hogy jó lesz. Riot próbál gépeket szerezni, az komoly. Amúgy egyszerűen hihetetlen ez nekem is, hogy a Riot próbál meg gépeket szerezni, miközben a LoL egy Tamagotchin is elfut. Nem tudom elképzelni, hogy a világ egyik leggazdagabb ilyen nagy cége, hogy nem tud egy kis 30 gépet, laptopot odavinni. Ura nagyon. De mindegy. Az elsőn kilőttek az autóból, a második évben hátbelőttek, top 45 körül nagyon jó játékosok voltak, plusz én 5-6 évvel így nyújtál a játékos. Hát igen, nem egyszerű, de legalább ott voltál, megpróbáltad, és akár össze is jöhetett volna. Aztán a Márk, halli mindenkinek, füles vásárlásnál az impedenciát mennyire kell figyelembe venni? Hát Márk, ez egy annyira jó kérdés, hogy egyetlen egy fülesemet sem néztem ez alapján, hogy milyen az impedencia, és az alapján vásároltam volna fülest, hát én erre inkább azt mondom, hogy semennyire. YouTube-on pontosítottam fel egy tesztvideót erről a fülesről, és kaptam tesztelésre SteelSeries RTX Nova Pro-t arról is, tehát most 2 füles fent van YouTube-on teszt videóval, az egyik az egy 80 000-es, a másik egy 100 000-es felhallgató, ajánlom, hogy nézd meg azokat, és akkor azok alapján el tudod dönteni, hogy ilyen árértékben a fülesek mit tudnak, és hogy neked ilyen kellene, vagy sokkal olcsóbb, és akkor úgy ez alapján tudsz nézelődni. Az Alienware-nek is vannak olcsó fülesei, van a HyperX Cloud, amit még tudok ajánlani, meg igazából valószínűleg mindegyik márkának jó az adott fülese, de attól függ, hogy mire akarod használni, mert most ha FPS játék, ott azért egy picit jobban számít a trap, mint ha most lolozáshoz. A lolozáshoz pont, hogy semmit nem számít a füles, de ja. YouTube csatornában nézd szét, hogy milyen videók vannak ott, hát találsz valami jót magadnak. Közben Gyuri, szia, szép napot! Csumi Bari, mi újság, hogy vagy? 1000 éve. Szevasz, Szotyi, szia Laci, sziasztok, halli mindenkinek. 3v3. Jaj, kezd beindulni. Egész jókat lő mostanában. Nagyon durva, hogy, tehát, hogy milyen közelül a monitorhoz. Mindenki más így ücsörög háttérbe, monitor benne sincs, a Palina megmondom, ennyi van itt. Így nyomja. Mindjárt látjátok. Az optikos jajnál. Egy HP, nagyon bátran píkel, de... Hoppika. Hoppika. Dehogy hoppika. Jéj. Nagyon laza. Nagyon laza. Hát igen, aki jól tud VP-zni, bakker. Azok előtt le a kalappal. Kíváncsi ennek úgy egy életre, hogy egész életemben csak snipereztem. Az a baj, én szinte soha nem snipereztem. De jó, se nagyon közel van az a monitor neki, nagyon kemény. Közben pingedli csumi. Egyébként Csigóban nagyon nagy meta volt, hogy mindenki 2 cm-re bemutat a monitort, én személyesen sose értetted, neked gyengíti a reakcióidőd. Hát valószínűleg lehet, hogy megszokás kérdése, meg tényleg kell olyan, nem is tudom mi hozzá, hogy ez jó legyen. Nekem, amúgy én is ezt mondanám, hogy nem azt, hogy gyengíti a reakcióidőm, de nekem kényelmetlen már maga a póz is, hogy az arcomban van. Tehát nekem is sem esik jól. Hát lehet, hogy VP-vel ez jó, a VP-s játék stílushoz, nem tudom, de nekem olyan nagy... Ó, most 3 is ott van, azt sem tudom, melyikre lőjön. Tehát nekem nagyon kényelmetlen az, hogy az arcodban van egyből, és akkor nem is látod át annyira, nem tudom. Mondjuk ez lehet, hogy játékfüggős, mert ugye van, ahol csak a célkeresztedet kell nézni, annyira nem kell pásztázni a területet, mint egy PUBG-be, ahol minden irányból jöhetnek. Mert ugye Valorantba, csébe ugye megvan adva, hogy ára be tudsz menni, rövidről meg hosszúról, puff, kész. Tehát ott egy pixelt kell letartanod, ha ott bármi megmozdul, lőnöd kell. Azért a PUBG-be teljesen más a történet, ott nem mindegy, hogy milyen affo, 1000 dologtól függ, tehát lehet, hogy játékfüggő is ez, amúgy a pingedli. True, én is ugyanígy vagyok ezzel. Látom, pedig a Valorant döntő nálad nem lehet kiadni. Jim Bean szponzor, gratula. Köszi, yes. Most kezdtük az együttműködést augusztus közepén, szeptember 1-től live. Pont tegnap volt egy 1 millió forintos PUBG versenyünk.
Kemény volt. Melyiknek van arcában monitor? Jajnak, az optikes Jajnak, aki most halt meg pont. Yep. Hidratálj Barik, köszi Terrier, akkor Egi mindenkinek igyatok vizet, vagy bármiféle ücsit, ami ott van mellette. Look at the ultimates online for OPTIC here. I mean, the Vipers pit the orbital strike again. Yay with the tour de force that they wanted to. This is something that OPTIC have been doing. Been running a double operator defense. Mellett Niszú Gyuri nyomoda edzést, vagy GTA, az él még, vagy meghalt már, vagy most mivel tolod, mi történik veled? Hát Sitka, azon melletted akkor nyomasd, gondoltam rád, köszi Terrier, köszi. Pontos hidratáció, mindig is. A Viper ulti pörög. És valószínűleg ott is fog maradni. Ez amúgy kemény Viper ulti, végig le is megy oda. Nice. Jó. Viper ultiba valószínűleg nem fognak bemenni, ezt a B-t azt elengedik, vagy hogyha bemennek, akkor valószínűleg HK-ból mennek, vagy hát max hosszúna izével a Skyfarkassal tudják kiklírálni. A bombát eldobták igazából pont A és B között, tehát itt ez még valószínűleg várnak egy kicsit, megnézik milyen spellek jönnek, és utána döntik, hogy hova menjenek. Gyuri akkor mint egy ház lassan? Gyuri mindig is akkor volt, mint egy ház kipattintásnak a szótári megfelelője. Életre kicsit nagyobb fókusz ment, közben egy-két játék, amatőr fan, GTA pedig halott. Na, az nice. Hát igen, ezt a balanszot be kell lőni. Nem egyszerű. Hát én is csak úgy tudtam ezt az edzést visszahozni az életembe aktívan, hogy a délelőtti streamek azok esélytelen. Tehát hétfő, szerda, pénteken megyek edzeni, az alapból 2-3 óra, és akkor a maradék 2 nap, amikor nem vagyok edzeni, akkor meg ugye ügyintézés pörög. De ez így nekem, ahogy most van, ez teljesen jó a balansz. És eddig pedig az ország legjobb valorantosa? Legjobb emberek itt vannak akkor, nagyon helyes. 14 szek, plantelésig. Makó rakja. Megkérdeztem, hogy mi történt itt? Úristen! Most így lefagytam, vágod? Mi van? Ez mi volt? Figyeld! De nem foglalkozott vele, hogy húznia kéne az időt. Nem, ebben megy és mindenkit lekent. Erre aztán lehet is nyomni. Te jó Isten! Az nagyon kemény. Az very nice. GG, ez mai meccs eddig legjobb pillanata volt. Nagyon szép volt. GG. OPTIC Gaming matchpontnál van. Very nice. Nézzük ebben mi lesz. Pingeddig crossfit-et nyomatok. Én crossfit párti vagyok. Itt csak a crossfit pörög nekem már egy jó ideje. Csináltam ugye egy ilyen fit gamer edzés tervet is a CrossFit edzőmmel, ahol ilyen gamereknek ilyen alapedzés forma. Felkérte Fit Gamer parancsot, beírodott YouTube-on van egy 15 rész edzés, ahol különböző gyakorlatokat mutatok be, megcsinálunk edzéstervet, és akkor ott aki otthon akar edzeni, el tudja ezekkel kezdeni, ezeket nagyon szépen tudja csinálni. A CrossFit-en nagyon jól el vagyok, én nagyon szeretem. Meg igazából én azt tudom mondani, hogy ha te edzel... Mi volt az? Jóisten, mit beadott neki? GG, OPTIC megnyerte az első mapot. Nice, very nice, GG. Szép meccs volt. Na, ízét akartam mondani, hogy mindenkinek azt tudnám ajánlani, aki bármiféle edzésformát csinál, hogy nagy súllyal edzen, mert attól lesz szép nagy kerek izomzatod. Tehát a szabad testsúly is tök király, de azért ha tudsz egy pici súlyt emelni, vagy olyasmit csinálni, az a legjobb. One, two, three, OPTIC! Crashiz az nagyon lazán rágta a rágóját. Pont kamerám kitakarja az ő kameraképüket, tehát azt pont nem láthattátok. Jó, első meccsnek vége, következő pályánk az nem más, mint... Puskázunk, Breeze következik. Mit tippeltek? 3-0-ás OPTIC win lesz, vagy a DRX visszahozza, kiegyenlít 1-1-re, és a B5-öt kihasználva egy 3-2-es 5 órás stream lesz.
a best of 5 on the global stage against the tyrants of North Boom. America. It's a difficult ask, I think, for any team. Hogy ledobta a flash-t? Így, fantasztikus. Nem gondolkodott rajta. Látszik, hogy nem a sajátja, nem szponzorfüles. Azt lehet dobálni, a sajátodat azt, hogy nem dobálnád így 100 000-es füles. Követtem végig a munkásokat, nice, Pingeli, nice. Köszi. Veled Mizu, miket csinálsz mostanában? Hogy telnek a napok. Most egy dolgot én nem értek. Te Twitch partner vagy, miért nincs a neved előtt pipa? Levetted itt a chat badge-edet, hogy ne legyen kint, vagy micsoda? Hogy? Hallottam ezt sztorit annó, már nem tudom ki mesélte, elvegyősz így. Na mindegy, a sztori az pont erről szól, hogy volt egy streamer, aki ez egy másik streamerbe ment és elkezdett írkálgatni a chatre, és a streamer ezen annyira felhúzta magát, hogy a chatjén egy Twitch partneron, és hogy képzeli azt, hogy ide jön promózni magát, hogy azóta ez mindig, ha láttak egy Twitch partneres pipás emberként a chaten, ez jut eszembe, hogy mondhat valaki ilyet, hogy oda megy a chatjére és promózza magát, mert a chatjére ír, de hát nem tudom, nagyon fura emberek vannak, tehát most ingyenes platformról beszélünk, ahol mindenki streamelhet, ott van egy pipa valakinek a neve előtt, nehogy már zavarjon azt téged, nem vagy örülni neki, hogy van egy ilyen platformon, egy ilyen lehetőség, akár spanoljál velük, ja. $30? That's awesome. Yeah, and it's from the most reliable 5G network in America. For $30 a line, I'm switching now. Yeah, it's easy, and you get $960 Akkor a reklám. to switch the whole family. Oh, wow, I gotta let my buddies know. Ja, hát tipikus Gyuri, persze, ne viccelj. The price you love, only from Verizon. Jó, 99 000-en nézik amúgy a sztorit. Nézzük a Watchparty-sokat, az hogy áll, mennyi 1 perces reklámszünet. Nézzük, hogy vagyunk. Valorant nézettségügyileg 618 000-en nézik. Nice. Tarik nyomatja a Watchparty streamet onnan. Mi? Akartam mondani, hogy Tarik nyomja a Watchparty-t, erre itt van Shroud, Binance meg Ethos. Miért nem a saját csatornán streamel? Mi van, akkor az ő csatornáján Shroud, akkor ott meg a Tarik van? Azon besírnék, az mekkora collab lenne. De nem úgy van. 5 napja. Live from Bootcamp. Bootcampezett 5 napja a Shroud. Akkor valami versenyekre csak készülnek még a izével, nem? Andri, nem úgy, hogy nem lett jegyünk kimenni. Ki akartatok menni a Valorant versenyre Isztambulba? De nem volt a repülőjegy, vagy helyszíni jegy? Mert a helyszínen rengeteg üres spot van. Amúgy nálam eredjül, csak a kaszinó pörög. Volt egy átmeneti időszak, egy könyvelőidőben voltál 4 hónapot, volt egy nagyon jó lehetőség, hogy visszatértél ide januárba, és életed döntése volt. Nice! Örülök neki, Pingedli, királyság. Amiből nem szeret semmit. Hát ja, streamelést én nem is tudom miért tudnám otthagyni, vagy lecserélni. Pont a napokban gondolkodtam rajta, hogy ha én nem streamelnék most, akkor mit csinálnék, de valószínűleg ugyanúgy az e-sport világban lennék valami orgnak, szívesen lennék ilyen menedzsere, vagy a partnerekkel dumálni, vagy valami versenyszervező, vagy valami ilyesmi. Mostanában nagyon úgy látom magam, hogy szívesebben foglalnék helyet valami ilyesmi dolognál. Nem biztos, hogy fotózni, videózni, crossfit edzősködni mennék vissza. De igen, amit Gyuri mondasz, tehát ez a fotózás, ez egy mai napig biztos pont. Tehát múltkor elmentem valahova fotózni, annyira jó volt, hogy a képeket, amiket láttam, az emberek oda voltak érte meg vissza. Tehát a fotózásban mindig is azt szerettem, hogyha elmész, az adott pillanatokat, hogyha nagyon szépen meg tudod örökíteni, akkor az embereknek olyan mosolyt tudsz csalni az arcukra, hogy ez annál jobb érzésem úgy nem nagyon van. Tehát én a streamben is ezt szeretem, hogy én játszok,
és van akinek tényleg ez egy olyan tök jó kikapcsolódás, meg olyan videókat tudok csinálni, ami nekem oktató jelleggel készül, de van, aki meg azt se tudja, hogy ez micsoda, és most ezáltal megtanul streamelni, PUBG-zni, valorantozni, bármit csinálni, és tök jó visszajelzéseket kapok, vagy az edzős videók, hogy elkezdett edzeni, azóta már lefogyott 10 kilót, 2 mérettel kisebb ruha is ráfér, vagy nem tudom, 1000 meg egy ilyen dolog van, tehát mindegyiknek igazán megvan a maga szépsége, de nálam is igen, a streamelés még a top 1. Na várjátok, nézzünk csak még szét, mert itt Tariknál leragadtunk egy picit, tehát mik vannak itt? Itt van Tarik, aztán a japán, igen, Saka, hát mindenki ezt Watchparty Zoid nézem, és akkor itt van Tarik, Tarik az Mixfelnél van, jól látom, igen. Vagy nem? Nem, de hogy is, nem, sorry. Hol van akkor Tarik? Lehet csak kiment mosdóba. De mindenki ezt nyomatja. Amikor kint voltunk Bavazzal Kopenhágában, akkor Mixwell is ott volt. Ott ült mögöttünk. Kár, hogy most ide nem hívtak meg, jó lett volna itt. Milyen average... Ja, ott van most már. Tarik visszatér, csak Binance-t kitúrta gyorsan. Mi? Itt a képen Binance van. Ott meg ott van középen az öreg Tarik. Átver minket a Twitch. Na go, ezt visszanyomjuk egy picit. Lesz játék? Természetesen lesz játék, Krisz. BU5 a meccs, az OPTIC nyert az első pályát. Ha az OPTIC nyer még 2-t, akkor az ugye 3-0, akkor úgy nyernek, ha meg nem, akkor akár lehet, hogy 5 meccs is lesz összesen. Mindjárt kezdődik a következő meccs. Megint elfelejtettem, hogy melyik pályán, jó rövid távú memóriám. Breezen lesz a következő pálya. Viszont szegény csajra nem tudom, hogy miért ilyen ruhát adtak rá. Azt valahogy nem sípték el, picit túl lett tolva. Na mindegy. Az egész rapiddal és durán 2 perc alatt elfogyott az összes jegy. Wow, ma meg holnapra akartunk volna menni. Ez kemény, Sadi. Ez kemény. Amúgy az nagyon pró lett volna, ki tudtatok volna menni. Mondom, én amikor kint voltam Kopenhágában, Babzival, mondjuk nekem szerencsé volt, mert meghívtak minket, de ugyanez volt az egész, a színpad, a kialakítás, minden ugyanez volt. Olyan szinten brutál jó volt, hogy hihetetlen. Hihetetlen. Tehát ugyanezek a nagy kivetítők, minden, tehát minden ugyanígy volt megcsinálva. Iszonyatos király volt. Nagyon nagy flash volt. Főleg úgy, hogy ott volt egy ilyen content kreátoros sor, és akkor az összes nagyobb streamer, mindenki, aki Valoranthoz közel van, ott ültünk egymás mellett. Nagyon, nagyon fullos volt. Az ilyen esküvői videók nagyon szépek tudnak lenni. Hát az esküvői fotók, esküvői videók, mit tudom én, egy ilyen kisbabának akár ilyen keresztelője, vagy csak szimplán egy szép délutáni napon, ahogy a kertben játszik a család, és akkor őt fotózod. Nem tudom. Mindennek megvan a saját maga szépsége. Nekem például az is tök jó volt, amikor ilyen extrém sport versenyekre elhívtak rendezvényfotózásra, vagy ilyen vízilabda fotózásra, és ott pont a Pali dobja a vízilabdába a gólt, és akkor hogy minden izma látszódik, megfeszül, és pont dobja el. Azok is tök jók, vagy a kapus éppen kivédi, és pattan el, vagy a versenyen, hogy mit tudom, megnyerted a vodot. Nem tudom, mindenben megláttam a jót, meg a szépet. A Pali ez viszont nagyon jól nyomja. Ez ügyes. Volt már egy olyan srác, akit beraktak, de valami 60%-os izéje volt, találati aránya, meg össze-vissza bénázott, szegényt úgy szétizét kapták a cseten. Hadd flexeljek, március óta én 27-et dobtam le, és visszaraktad a régi formád? Wow! 27 kilót, az rengeteg, hát ne viccelj pingedni, az nagyon kemény. GG! Gratulál hozzá, reméljük azt most már nem szeded vissza. Fix nagyon durva lehet kint, de vagy jövőre hát aki tudunk jutni? Hát mindenképp nagyon adnám, ha végre lenne egy magyar, full magyar csapat, aki ki tudna jutni ilyen versenyre, ilyen messzire, nem csak az, hogy egy profi csapatban van egy magyar player, nagyon adnám. Hát hajrá, nyomassátok, legyetek együtt sokáig, gyakoroljatok sokat, legyen jó háttér, aztán bízunk benne, hogy összejön. Nem tudom, tehát én nagyon úgy vagyok, hogy én nagyon örülnék, ha ez a magyar e-sport fellendülne. Pont az ilyen eredmények kellenek az, hogy még jobban fellendüljünk, tehát mindenféle magyar csapatot tudok támogatni, hogy nyomassák ezt a csodálatos kis missziót, mert a magyar e-sport valószínűleg eredmények nélkül nem fog fellendülni, amíg nem tudunk kijutni nagy versenyekre. Amíg nem vagyunk rajta a térképen, mint magyar e-sport, amíg csak pár név van, hogy mit tudom én, Vizicsacsi, vagy Torzsi, vagy a Kvékes srác, vagy Bereznei Dani, addig az még kevéske. Kvékes srácnak sem nem tudom a nevét, sorry. De mindjárt írjátok úgyis a chatre. Pedig már 1000-szer láttam a nevét, de mindig elfelejtem. No Fear. Ő. Yes.
Jó, mindjárt indul a kövi meccs, addig gyors kiúrok mosdóba, egyszer később vissza. Beröbe. Yeah, there really is. And I think that here, I'm really looking at Victor yet again. He had a great game number 1 on the Raze. I think the Raze and Neon are normally his strongest roles, but domestically, he was dominant on this jet. Internationally on Breeze, hasn't quite been the same. So my focus is really on him and less so on Ye, particularly when they get on that attacking side. How much of a swing do you guys feel like this is? Obviously, Bind, you expected OPTIC to take this. Do you feel the same way about DRX on Breeze? I think we'd be foolish to say no, just because DRX, while they have played incredibly close series, they had overtime versus 100 Thieves on this very map, they were able to take it, they were able to persevere, and be less so, it's more, I think, actually even more so, it's about the record that OPTIC have showed on this map. But they left it in. It's 0-3 for them, right? They lost to Boom in groups. It's definitely a dire situation, but we have seen them be able to compete with even DRX on this specific map as well. Yeah, I think if DRX loses here, it might just be a 3-0. This is their map in the series to win. I mean, especially since the fact that OPTIC, they get to start on defense here, so they don't have to worry about some of the attack rounds they've not been able to win. But having said that, it's time for us to get into game and pass this back over to your casters, Bren and Sideshow. Na de, vagy Dead Fox, de az már régen volt. Ja igen, Dead Foxot is mondhattam volna, yes, akár, persze. Amúgy Razy, igen, a Quake-be talán ez a neve terjedt el jobban, azt hiszem, a Razy. De nézzük, azóta is többször tolom végig a fitgamer edzéseket, nagyon szereted átmozgatni, és egyre jobban mennek a gyakorlatok is. Egy ideje már ilyen home office edzéseket csinálok, de így legalább nem kell mindig agyalni, hogy mi is legyen az adott nap. Hát Réka, nagyon köszönöm, hogy ezt leírtad. Nagyon örülök neki, hogy van, aki még most is csinálja ezeket, meg kitart mellettük, mert igazából mondom, ez egy tök jó alapot adott szerintem sok mindenkinek, hogy milyen gyakorlatok vannak, ebből azért lehet semlegézni bőven. Meg mondom, én is szerettem volna folytatni, meg szeretném most is folytatni, de most jelenleg tényleg annyi dolgom van, hogy nem fér bele az időbe, nagyon jó lenne, hogyha azt még valahogy vissza tudnám hozni. A görögből visszaértem, akkor meglátjuk, hogy ez mennyire jön össze, de köszi a visszajelzést, az ilyeneket nagyon imádom olvasni, tehát köszi, hogy leírtad. Aztán utoljára 2008-ban Source-ban láttad, akkor még No Fear-ként. Igen, ja, nekem is úgy van meg inkább. Meg egyszer hazahoztuk egy Leonról onnan is, mert nem mondod komolyan, tényleg? Az kemény. Közben várjál, Csed, itt vagy? Még ezért akartam kérdezni, hogy most ez a Valorant, ez amúgy hogy néz ki? Tehát ez a verseny, ez véget ér, és onnantól az idénre nincsen semmi. Van amúgy egy ilyen Valorantos versenynaptár, hogy a jövő év az hogy fog kinézni, vagy ezeket még nem osztják meg? Na mi van? Crashies, honnan kent el a népeket? Majdnem észlő klasszikkal a pali, ez kemény. Ez nice, ez gyors volt. Gyorsan bevédte a Bari. Neked is el kéne kezdeni edzeni, de az a baj, hogy kicsit magadra szednék. Lehet, hogy nők is buknának rám. Ennél nagyobb bajod ne legyen, Bari. Nice. Hát ja, most én is vagyok vele, hogy most ugye másfél hónapot nem edzettem a bőrbajom miatt. Nem tudtam edzeni, ezért valószínűleg annyira nem is volt étvágyam. Rögtön egyből 2 kilót lefogytam, most végül kis ropi lettem. Legalábbis a forma megmaradt, csak kisebb lettem, aztán most én is vissza akarok hízni. Elfogyott a kis testem. 68 kiló vagyok, nagyon kevés. Vagyok, nekem mindig is ilyen 70 kiló volt a versenysúlyom, tehát nem leszek sokkal több, de hogy alakultak ezzel, és hát ugye 2 hetente kell szúrnom magam a gyógyszerrel, de igazából most egész jó vagyok, tehát ha ilyen marad, az nekem tökéletes. És úgy van, hogy 10 hét mire hat a gyógyszer, és még csak most vagyok a 3. hétbe, tehát amúgy ez eléggé biztató. Hogy még 2 hetem van, hogy teljesen hasson a gyógyszer, de már most is fullos. Szegény várta vonat, azt megkérdeztük, hogy nem jön el velünk, azt mondta, hogy zsa. Perfekt. Azért a versenyekről semmit nem tudunk szinte. Most lesz a Red Bull event, amire még nagyon nincs info. Ez a baj ezzel, mert ha nincsen verseny, akkor nincsen mire gyakorolni, ugye? Tehát csomószor van az, hogy csapatok valószínűleg kitartanának, meg együtt lennének, ha tudnád, hogy van verseny, de nincs verseny, akkor ugye szétmegy mindenkinek, minek játszanak, ha nincs verseny. Ez beleszaladt az arcba. Nice, OPTIC azt mondta, hogy bevédte ezt a 2 kört. Jaj, ez a legkijú. Nem tudom, hogy letrolkodta-e, de mit ír a chat? Chat is nevet rajta.
Ők is nevetnek rajta. Ki jót elintézte. Biztos volt. OPTIC's attack side has been disastrous at Champions. So OPTIC need, I don't even know what, Brendan, 8 rounds? Something like that on this side. The way some of these maps are going. Amikor jutottunk a VRL, Lengyelországi LAN keretén belül, az majd nagyobb szabású versenysorozat lesz. Hoppá! Akkor GG nektek, ha bejutottatok ilyen helyre, azt nagyon adom. Az nagyon király. Akkor valószínűleg igen, most a VCT után valószínűleg ez egy olyan verseny, ami még gondolom lesz. Azt mondod, versenysorozathoz valószínűleg az tovább fog tartani, nem csak egy hétvégés történet. Akkor az valószínűleg az idénre elég lesz. Holnapra mind a két állat fúgatja, azt tudod beszól, jövök veled. Nice, Cicu, nice. Hát, nagyon megnyomtad a gyurma Rudit. Nagyon helyes, jó kis hétvégi gyurma, legjobb. Legjobb. De hát csak így lehet jó testet összehozni. Nagy súlyokkal kell edzeni, aztán gyönyörű szép nagy izomzata lesz az embernek, legjobb. Kis hangot adunk rá, mert megint halkabbra vettem. Bezony, Gyuri, bezony! Cuci, az ki van pattintva nagyon. Sok mindenkit össze tudna csomagolni. OPTIC! Azt mondja, hogy bónusz, ide bónusz, oda ők lehozzák. A lánykérés, ez ugye a fiú veszi a gyűrűt, de az esküvő, ez kiveszi meg a fiú gyűrűjét? Saját magának. Összedobják közösbe. Megbeszélés kérdése amúgy. Megbeszélés kérdése. Gyűrűt még utol kéne érned. Hasba fixen. Jó kis stingerek meg dezertek vannak a DRX-nél. Megpróbálják azt a B-t. Hát, most le is buktak, hogy ott vannak négyen, az unlucky. Kis tárcsai John Wick. Az öreg. Kaptál droppot, kár, hogy nem valorantozol? Hát! Magic Face. Legközelebb hát olyan játékba is kapsz droppot, amivel nyomod. Mivel nyomod, milyen játékkal kened? Tegnap még PUBG-be volt droppot. Ha azzal játszol, akkor ahhoz tudtam volna droppot adni. Sok dart, ez double. Hát ez itt esélytelen, ahogy látom. Az OPTIC az most nagyon elcsípte. Ez egy laza. Laza. Free VP. Vissza a feladónak. Oké. Double. Ennyi? Egy moló. Az egyik benne volt a moló, a másik nem, de az laza volt. Várjatok, csak hogy nézzek, hogy itt egy üzenetet. Pillanat, még nagyon villogott a telefonom, aztán nem tudom, hogy mi ez. Ez nem kell, ez nem kell, ez nem kell, ez se kell, ez se kell, ez se kell. Ennyi? Minden értesítés elfogyott, akkor így jók vagyunk. LOL, only, sen a shooter game-ben nem vagyok ödesz, sem nézek bajnokságokat, mindegy milyen esport. Nice, ez egy nagyon jó hozzáállás. És LOL-ban milyen rangba vagy, meg melyik rolt nyomod? Mert ezután a Valorant versenye, hogy ez véget ér, ez a BO5. Pont megyünk lolozni, és nagy AD carry play-eket foghat itt nézni. Valószínűleg ginezni fogok egész nap. Meg is kérdezem már a többieket, hogy akarnak-e csatlakozni. 9-től a görög csapatot. Hoppá. Goel top lane, nice. Csak mivel nyomod, milyen karival? Hol van ez egy csoport? Ares, Elke, Fejes, Eniver. Ma este game.
21 órától. És a Trisztánával mi lesz? A Trisztán a main pickem, csak a görögök, hogyha scoutolnak engem, akkor úgyis kibannolják Trisztánát, és ezért egy második karaktert kerestem magamnak. Ami először Ezreal volt, aztán meg rájöttem, hogy a Jhin a harmadik, és kipróbáltam a Jhint, és valahogy jobban tetszett, mint az Ezreal, tehát most az a sorrendem, hogy Tristana, Jhin, Ezreal, tehát mindig Trisztánát fogok hozni. Ha meg kibannolják, vagy elviszik, akkor Jhin ezek. A Draven lehet, hogy elég erős, de sose játszottam vele, amikor megjátszottam vele, bot voltam vele. Tehát majd Gyurival nyomok egy gyors coach sessiont, és akkor profi Draven lehetnék. Nagyon erős karakter, de mert nem játszottam vele, ezért nem tudok vele jól játszani. Az OPTIC azt mondta, hogy lementik 3v4-be, nem akarnak fegyút bukni. Gyuri nagy lolmester vagy? Gyuri amúgy nagy lolmester. Dravennel OTP, top 1. Draven coin flip, de ha érbe nem megy, gyenge lesz. Hát Dravennel azért, aki az early-t nem nyeri meg, az valamit rosszul csinál. Tehát ott az arcba kell menni all-inezni ezerrel. Én Trisztánával, amikor játszok, a Draven ellen sose tudok semmit csinálni. A Draven-esek early-ben mindig megetetnek. Azokkal nem is szoktam fightolni, csak elfarmolgatok, aztán jön a gank, akkor megesszük. Nézzük azt a Sova ultit. Nice. Mert érted, hogy miért vagy ennyire kigyúrom? Ugye a Gyurira néha, hogyha lolozás közben rátekint az ember, rá kell adni egy olyan füles, mint van a Tylernek, és egy-egy ugyanaz. Kopasz ledurná magát, lehetne az magyar Tyler Bari. És Kog'Maw mondtad, hogy régen még nem volt, és most is erős karakter. A Kog'Maw az erős karakter, de azzal se játszottam szerintem az elmúlt 6 évben. Régen nagyon sokat toltam vele, de hát az a baj, hogy mióta nincsen fix supportom és szólózok, teljesen más játszani. Régen mindig volt egy fix supportom, vele tök jó kombókat tudtunk nyomni. De így, hogy csak szólózgatok és nincs meg a fix supportom, így azért nem olyan egyszerű a történet. 3v3 megint. Tehát a Kog'Mawra igazából csapatot kell építeni, de jelen állás szerint én nem vagyok olyan... Történik itt? El is váltották a képet. Na ízét akartam mondani. Mit akartam mondani? Vártok, annyira megzavart az a play, hogy most elfelejtettem. Bakker, miről beszéltünk? Valami lolos AD-carry sztorit akartam mondani. Igen. Igen. Hát, nem is tudom, hogy miről sztoriztam, valamit nagyon akartam pedig mondani, de jajnak itt a lövése kiégetett. Hát nem fog eszembe jutni, mindegy. Nincs egy rendes pizzire itt. Hol laksz, Csadi? Akkor valószínűleg nem Pesten, mert itt minden sarkon az van. Pont múltkor csaltam egy pizzával, mert nagyon megkívántam. Meg bent voltunk a városba, aztán pont szereltünk el egyik ismerősöméknél, és mindenki pizzát evett, és akkor úgy voltam, hogy oké, én is esztek egy pizzát. Megnéztem utoljára, azt hiszem februárban ettem pizzát, vagy márciusban, tehát majdnem fél éve nem pizzáztam. Olyan jól esett ez az egy. Nagyon jó volt. Nem nagyon ettem ilyen csalókajákat mostanában, de ez az egy most jól esett. Let's go, OPTIC! Vagy nyomják a háttérbe. Pizza mi nagyon jó, aranyár, de finom nagyon. Hát, vannak olyan dolgok, amik megérik az aranyárát. Nem tudom, mennyi lehet ez az aranyár. Mit tudom, 4000 forint? Vagy nem tudom, de azért. Na, pizzafort és pizzát szoktam rendelgetni. Nekem ott van egy kombó, azt hiszem, miért szoktam venni? Kolbászos, sonkás, extra kolbásszal. Best.
Nekem az a kedvenc mostanában, csak azt rendelem. Ez nagyon finom. Ez nagyon el van találva. Lehet összedobni ott is elég a pizzákat, igaz nem ugyanaz plusz idő, de megéri. Hát attól függ, hogy most az alapot azt veszed, vagy még az alapot is neked kell megcsinálni, mert hogyha csak van egy jó alapod, ami nem tudom, hogy van egy jó alap, ami igazából csak tetőltesz fel, de van egy jó alapod, amit csak meg kell töltened, amúgy az nagyon fullosokat lehet összerakni. Neked kéne még tésztát gyúrni, meg minden azért. Most egy ceglédre, meg kátára jársz át, ami keményebb pizzára vágysz. Ja, a cegléd az nagy best. Ott hova jársz? Arizona, vagy melyiket nyomatod? Múltkor gondolkoztam rajta, hogy cegléden el kéne menni kajálni, nem tudtam, hogy hova menjünk, mert nem vagyok cegléden jártas, hogy melyik kajád a legjobb, és akkor ott a vasútállomásnál a tudom én milyen nevéhez mentünk el, de olyan fullos giroszt ettem ott, hogy nagyon jó volt. Sportbüfé, vagy nem tudom, nem sportbüfé, az más. Meg nem mondom, hogy milyen neve, de most az nagyon felkapott lett. Jó kis kiülős helye van, mind a két oldal tévé. Jó kis cegléd. Akkor semmiben voltunk focizni, aztán utána ceglédre mentünk át kaján, többiek meginni. Arizona Európától pizza melyikat visz, nice. Ja, régen mindig Arizonából nyomattam a kajarendelésseket. Kicsi Pizza Express is volt, az ott közel van hozzánk. Európátra az mondjuk kint van a világ végén, de lehet rendelni szerencsére. Az hogy megint kajákról beszélgetünk, és kezdek éhes lenni. 4-3 jönnek fel szépen a DRX-esek. Na, Gyuri, azon milyen van? Yakuza pizza, mert még a neve is kemény, neve is beteg. Több mint 1000 forint egy szelet a pesti pizza mi-ben. Rendel még nem rendeltetünk, úgy lehet jobban megéri. Benne van a pakliba, igen, de ja igen, hogyha csak egy szelet pizzát eszel, akkor azok azért eléggé magasan áron vannak. De lehet, hogy az egyel olyan fullosan jól laksz, hogy csak na. Ilyen szelet pizzákat én még akkor ettem, amikor mit tudom én, ilyen 4-5 éve még elérkeltünk bulizni. És a buli után hajnal 4-5-6-kor megéheztünk, és akkor ilyen szelet pizzákat ettünk. És akkor én egyszer ott megláttam egy ilyen nutellás pizzát. Soha életemben nem gondoltam volna, hogy egy nutellás pizzát fogok enni, de nutellás pizzát ettem, és amúgy viccen kívül jó volt. Jó volt a nutellás pizza, hidegem. Jól esett a testemnek. Szia dolog! 94, Mizu, hogy vagy? Az helyzet annyira drága a petrol sörfokat, amikor fizetni kellett? Hát de pedig most minden drágul, mindenki drágítja a dolgait. Én nem tudom, hogy mi lesz itt hónapok múlva, de kemény hónapok jönnek szerintem. Nutellás pizza érdekes? Nem is hallottál még ilyenről? Mi történt ez a makkó gyerekkel? Nagyon durrákat lő. Viper Barik. Let's play, Chamber Barik nyomják. FNS, ezt most neked kell megmolizni. Van még 2 moli, dobálgass gyorsan. Eddig meglövi. Ott van, na még egyet. Gyönyörű FNS, nagyon jó vagy. Jó bejött. Szép, szép. Jaj, nem misszel. Nice. Nem, de inkább legyen nutellás, mint hogy ananászt legyen rajta. Jó, hogy nem mondtam, hogy az ananászos pizzát is szeretem, mert itt a végén még kiutálnának. De én sem megeszem a Hawaii pizzát is. Sorry, de én szeretem az ananász minden formában. Hát Viktor bealudt egy picit. Többet kell keresni, hallottad a Mastert. Hát igen. De ide van a Waffle and Burger, ez egy jó hely. Az hol van? Nem is hallottam még róla. Just hands down the best controller player in the world, but slipping in this tournament and fighting against another challenger for that title in Marco. Spárnál, Barlow was talking about on the desk has always been hunting for that. Úgy tudom, hogy hol. In terms of best controller player in the world. I feel like on pizza tészta bármivel jó, mert semmi nincs benne, egy alap tészta. Bocsi, akkor az ananász az mindenne jó. Yep.
Nem nagyon lett, hát nem tudom, ananászos csirkemell is teljesen jó, csak most már ugye sajt miatt nem ehetem azt. Ők növényi sajttal lehetne, de azt étteremben nem csinálják meg úgy. Nézd már, benne vagy a tévében, nézd már! Miért vagyok? Így is meg tudod érteni, hogy valaki szereti. Nincs ezzel baj, van, aki szereti, valaki nem, 50-50. Nem mondod, Csadi, megbuktál forgalmin. Pont múltkor voltam egy tejfakasztón, és valaki mesélte, hogy most csinálja jogsit. Az valid, hogy egy jogsit most 2022-ben elkezdeni a nulláról 800 000 forint? Én amikor csináltam 10 évet Cegléden 100 000 volt. Most majdnem ilyen 1 millió forint egy jogsi, ha minden nem megcsinálod, vagy mi? Az nagyon beteg, de nem is 800, mert fél millió és 5-szörös drágulás. 300-400 inkább reálisan. Wow. Crashivel mi van, hallod? Mindenkit leken. Nagyon kemény. Mondjuk azt hiszem az a 800 a szöri, abban valami megbukott a gyerek, és újra kellett ott valamit csinálni, de hát azért az durva. 7000 forint per óra a hugodnak? Úristen, de jó ára van. Ez kemény. Nem keresnek rosszul az oktatók. 2 éve a jogsid, akkor 19-ért csináltam, és ez nem volt olyan rossz ár. Felénk 8500 forint egy óra. 195-ért csináltad. Ja, igen, azért nem értettem a 19-et. 195. Az amúgy teljesen jó. 200-ért az korrekt. 8500 forint egy óra, és mennyit kell levezetni? 40 órát? Vagy mennyi a kötelező? Nem is emlékszek már rá. 30-at kell. 29 plusz 1. Ez finom. Baráti árak, akárhogy nézzük. De csak akkor még vannak vizsgadíjak, akkor megbuksz még egyszer. Hát a 5000, akkor meg jók vagyunk. Igen, azért az egy fokkal jobb a 150k. Kocsikázgatni kell. Hát azért kocsizgatás az nem olyan rossz. Ez olyan, hogy már palacsintákban is mindenféle sós, húsos, zöldséges. Itt konkrétan Pesten van egy hely, ahová mi Jennyvel szoktunk eljárni, ahol van gluténmentes palacsinta, tehát így találtunk rá, hogy gluténmentes helyeket kerestünk, találtunk egy gluténmentes palacsintázót, ahová elmentünk, és Jenny is rendelt egy édes palacsintát, meg egy sósat, meg én is, és a csaj megkérdezte, hogy biztos ilyet akarunk rendelni, mert hát persze, hogyne. És amikor kihozta, konkrétan akkora volt a mérete egy palacsintának, mint egy pizza lett volna. Tehát egy pizza méretű palacsinta van feltekerve, és mi abból kértünk 4-et. Abból általában az emberek egyet szoktak kérni, és azt se tudják megenni, olyan nagy, mi meg kikértünk 4-et. Hát csak úgy néztek, hogy mit akartunk enni, de úristen. Nagyon fullos az és ott konkrétan tényleg ilyen azaz réka, pontosan, igen, a bank 3. Az nagyon fullos hely, nagyon jó kaják vannak ott. És mondom, sós pizzától pizzázom le, sós palacsintától kezdve, édesig minden van, tehát ha édeset kívánsz, nagyon sok választásod van, a sósat akkor is, az nagyon fullos. Az nagyon durva, én egyet is alig tudtam megenni, hát ja. Ott egy olyan szinten jól laksz, hogy kipukkadsz, mint a fene. De nagyon jó. 10 éve 195 volt az egész. Ja, mondom, nekem azt hiszem, hogy fullos csomag is 100 000 volt a Cegléden, úgy emlékszem rá, hogy az volt az akció, hogy 130-ra 100 000-ért megkapod, és akkor még be kellett járni akkor izére, kresszre, ott leoktatták az órákat, mindig oda jártam aludni. De ugye megkapod a kérdéseket, akkor azt be tudod gyakorolni a programon, és akkor onnantól kezdve meg kaptam egy jó sofőrt, levezette, de levezetni volt, aztán egyből átmentem mindenen, easy win volt. Inkább tömegközlekedés használt, persze vonat és busz van csak. Hát nem tudom, Karja, igazából a Pesten amúgy a tömegközlekedés az 1000-szer jobb, mint kocsizni, ilyen suli időszakban meg ilyenek. Én akkor sulis voltam, azt csináltam, hogy egész évre megveszed a bérletet, akkor az olyan, mint a 8 hónapra vennél bérletet, annyival olcsóbb, és teljesen tökéletes, mert bárhova mehetsz, bárhonnan, bármikor. Konkrétan hajózni is tudsz vele. Special, hogy tök jól ki van találva. 4v3. Nézzük az optik, hogy ritékel, így mondjuk ez egy fokkal könnyebb lesz, hogy 4v2. Viktor hátba kenizét.
RB-t, de már ja is kilövi a világ végéről. Nice. Crash is lájtosan lerágózza ezt is. Én itt vagyok, ha a vihar a robot békésebb a melledit nagyon rossz. Hát igen, ez mondhatni, ami nem Pest, hanem vidék, ott annyira nincs jól kiépítve. Itt Pesten bármikor kimész, nincs ilyen, hogy villamos ne jön, itt 3 percenként jön. Ez azért nagyon nagy segítség szerintem. Csumigóri, hali-hali. DRX-esek olyan szinten ki tudnak égni. Jaj, amúgy nagyon jól játszik. Ügyes, ügyes. Így nyomják. Közben Góri kiváltotta az víz ivászatot, tehát eltelt a streamből majdnem 2 óra. Egi, ügyetok ti is. Csumi Bence. Mizu, hogy vagy, hali? Milyen 20 oldalházit kaptok, Gergő? Ez rengeteg. Mit kell csinálni? Na nézzük, OPTIC-nál van Sova ulti, Jet ulti. DRX-nél Sky ulti, Viper ulti. Hogy akarnak B-re betámadni, de igazából most ott tudnak. 3-an, egész jól lerídelik azt a B-t. Ez már az elődöntő, vagy a loser final? Ez az alsóági döntő. Itt fentről lehet puskázni, alsóági döntő. Aki itt veszít, az a harmadik, aki nyer, az meg jut be a döntőbe, ami holnap 4-től lesz. 2 nyelvi infósuli. Arra egy 0,15 angolóra héten. Hát igen, mondjuk 0-nek ez a értelme, meg a lényege, menő. Neked 30 percenként ér a busz, és még 20 perc hazaút. Ez kemény. Emlékszem, amikor még Cegléden laktam, és volt egy törteli barátnőm, és Törtelre kellett átmenni, ott is nagyon rossz volt, mert az utolsó busz azt hiszem ilyen 9-kor ment haza Törtelről, aztán hát az elég rossz volt. Ezt lekésted, akkor offos volt a történet, nem tudtál hazamenni, aztán szülőknek kellett érted menni. Busz az nem misszált. Neked mindenkit. Nice. Killjoy cosplay, Stage cosplay, Jet cosplay. Ez nice. Hát igen, az volt a másik megoldás, hogy ott aludnia. Thank you very much, guys. Yes, we set up the battle of the Jets. Say that 3 times fast, but it's all about crashes. Utána reggelt, pontosan Gyuri, igen. Este 9, reggel 6. Crashes. Átlag combat score 300. Nyomja neki rendesen. Az várjatok, én a kaját rendelek, mert nagyon éhes vagyok. Ezt lehalkítjuk egy kicsit most, amíg dumálnak. Nem tudom, milyen kaját rendeljek. Olyan kajak, amit tudok enni stream közben. Megnézzük, mik vannak. Jó lenne, amit csirkemell eset enni. Hát, van egy tök jó ananászos csirkemell, amit szoktam venni, de pont zárva van. Indokolatlan, bármikor akarok rendelni, de most nem mindig zárva van. Pizza. Nagyot menne, de... KFC, azt is nagyon imádom, de... Ez a baj, hogy azt régen, amikor ettem, akkor a bőrbajomra az nem volt annyira jó. Mondjuk most, hogy van gyógyszerem, így igazából mondhatni, tök mindegy, hogy mit eszek, nem nagyon jön ki a rossz dolog, de én nem feltétlenül akarok mindig csalni, de ugye a KFC-t imádom. Az nekem az a nagy kedvencem. Töltött cukkini? Töltött cukkini az itt van a konyhába, csak meg kéne csinálni, de hát stream közben nem tudok főzőskézni. Töltött cukkinit lehet rendelni valahonnan? Töltött cukkini. Besírnék, ha lenne töltött cukkini növényi sajttal, de konkrétan ez fizikai képtelenség szerintem. Hát igen. Lángos most nagyon jó lenne. Nagyon jók ezek a kaják amúgy. Hát onnan szoktam rendelni, az zárva van, tehát akkor most már újat kell keresni. Amúgy én töltött cukkini, töltött padlizsán, régen nem szerettem ezeket, de amúgy isteni finomak. Isteni finomak ezek. Régen mennyi ilyen mátrai borzaskát ettem. Fokhagymás tejföl, reszelt sajttal, de nagyon szerettem azt. Gombafejeket azt mondjuk skippelném, az annyira nem. Pisztolykör jön? Várjál, van még 20 másodpercem. Hol van? Nem pizza kell. Itt nincsen
Nem rántott csirkemell, roston csirkemell kell nekem, de várjatok, elindult a kör, akkor majd mindjárt elóról megrendelem, addig visszaváltom a képet. Eló nézelődök, addig lássuk a sztorit. Az tuti. Magic Face, ez így van. Nagyon finomak, nagyon jók. Utáltam a brokkolit is, meg mindenféle ilyen extra zöldséget, most meg egyik kedvencem az összes. Gombát se ettem meg régen, mondjuk most már azt is egész jól megeszem. Nagyon fullos kaják vannak. Jó, beírom, hogy roston csirke, mert valahol csak lesz. Kereső. Roston. Csirkemell. Gyuri, akkor nem értem, hogy a meghívó az hol maradt. Erről a helyről azt rendeltem régebben, de nem ízlett a fűszerezése. Adjak nekik még egy esélyt. Super discount 30%? Mi történik itt? De Lecsó volt ilyen régen, nem szeretted, annyit csináltak itt, hogy megszeretted, és nagyon full nekem. A Lecsó az egyik kedvencem, de az ugye paradicsomból is készül, és paradicsomot nem ehetek sajnos. Áll neki. Lehet, hogy nem giroszozok amúgy, a girosz az nagy besz, meg azt tudom stream közben enni. És nem roston csirkézek. Hát az amúgy elég észred, mert nagyon szeretem a izét, paradicsomot. Innen szoktam a giroszt rendelni, jöhet. Csípős öntet nélkül, hagyma nélkül, joghurtus öntet nélkül. Jó lesz, meg még paradicsom nélkül azt is bele kellene írni, az még nincs is benne, miért nincs benne. Igen. Ja, mert az izébb külön, ezeket kipipáltam, azt meg szöveggel írtam bele, igen. Igen. 50 perc. Nagyon durva, milyen kiszállítási árak lettek. Régen mindig úgy rendeltem, hogy jó, hogy mit tudom én, ahol ingyenes a kiszállítás, azokat nézegettem. Most már nagyjából nem tudsz ilyet csinálni, mindenhol 700 forint, meg ilyen kiszállítási árak vannak. Beteg. Beteg. Ide jön, ennyit fizetek. Igen, tip your rider. Igen, mert... Na, rendelek elérhetően friss és jó giroszost? Hát attól függ, hogy hol laksz, maszatúr. Én a 11. kerületben lakok, és itt van egy döner kebab 11. Amiket szoktam rendelni giroszokat, ez a legfinomabb, amit tudok rendelni. Nagyon finom a sült krumpli, nem sokszor eszek ilyet, sült krumplit, de most ezt kívántam meg, ezt könnyen tudod enni gép előtt. Most rendelem a csirkemelt, aztán itt vagdosni, az annyira nem jó stream közben, ezt meg csak így eszed villával, aztán kész. Máshonnan, amikor giroszt rendeltem, hát, vagy nagyon rossz volt a krumpli, vagy a húsi, vagy a saláta. Vegyes. Mondjuk innen is van hogy néha, hogy rossz. Nincs olyan, hogy ami mindig jó. Irodátok a 11-ben van? Nice. Én szerintem Budapesten a legjobb giroszt a Blahán tudom enni, ami ugyanilyen giroszos, ami ez. Csak az a Blahán van. Ez sokat nem sebzett, ez a kis szotyi sokdárt. 10-4 az optiknak. Úgy látszik, hogy ez 2-0 lesz amúgy. Hoppá! Van neki. 11-4. GG&HF közben Pista, köszi a dropot, nagyon szívesen. Nagyon szívesen, 11-4. Nincsen pénze a DRX-nek, 12-4, ez ennyi volt, ez leves, ez 2-0. Jöhet a Scant vagy Icebox? Fracture, na ennyit a memóriámról, nagyon jó. Ez elég lazán nyomják. Neked is kéne amikor mert lassan ézel. Hát én... Amúgy már 6 óra van, mert akartam mondani, hogy nem rég ebédeltem, de amúgy 6 óra van, akkor az már elég rég ebédeltem. És ez még csak a harmadik étkezésem lesz. Ha megint megérzek, iszok majd egy fehérjét, és akkor utána vacsira megeszem a maradék 6 virslit, azt hiszem, ami van.
Meg kell enni a kaját, ami van a hűtőben, most megyek el másfél hétig, meg Jenny se lesz itthon, tehát kiüríteni egy hűtőt, ami van, ledúrni mindent. Csak tanultál egész nap? Hát Gergő, ez ilyen. Ez ilyen. Amíg iskolás az ember, nincs semmi dolga, csak tanulni egész nap. Ha azzal végzett, akkor jöhet az edzés, meg a szórakozás. És most Csadi, hogy vannak ezek a magyar csapatok? Magyar versenyen ilyen MNEB van most? Vagy ez hogy van? Nem vágom. Milyen magyar csapatok vannak Valorantba, akik mit tudom én már együtt játszanak picit régebb óta? Van, aki fel tudja venni a versenyt veletek? A Honvéd az van még, mert azt tudom, hogy régen volt, igen, ők nyomatták. Aztán nem Budapest 5 volt, mi volt a neve? Volt a Gamerlandes, de a Gamerland előtt nem tudom, mi volt a nevük, de ők gyorsan szétmentek. Azóta nem tudom, hogy most ez hogy van, de PUBG-be is nagyon sokan rotálnak az emberek, pedig ott csak négy embert kell összeszedni, de hát Valorantnál megint ez az 5 ember, ez valószínűleg azért nem lesz olyan egyszerű. Hát igen, ezért ez elég kevés. Ez, amit leírtál, ez 4. Azért ez egy országos szintre lebontva 4 csapat, az elég nudli. Ugye az a baj, hogy ork sincs nagyon ezek mögött, tehát ez úgy még rosszabb. Plotty. Jaj, 14-4-be van. Az mondja kemény, 14-4-be lenni. Look at this as well. Recon Derby and shot down halls. I thought they were going to try and dodge the info there. They've allowed azt tuti, Gyuri, azt tuti. Nem nagyon ellenfele. Deadfoxból lenne még 4, le tudná magát klónozni. Hát senki nem állítaná meg. Mindenhol 30-40-be lövi magát. Nem tudom, hogy lehet úgy játszani. Makó be lesz alatt. Csadi, én még fiatal vagyok, jók a reflexek. Ha 1337-ben születtél, hogy lennél fiatal? Ki sem tudom számolni, hogy hány ezer éves vagy. Na nézzük, 1-2-t azért csak lehozzák. Na rossz a line-up, leves. Luty. Hát akkor egy jó 8-as matchpontja van az Opticnak. 9000 máné van a Viktornál, aki ugye Jet. Gyorsan lepörgetik. Volt ez a streamer kupa és Fox 40-eket pakolt az akkori magyar szimpro játékosokra. Bezony! Volt ilyen. Volt ilyen. Fullos volt nagyon az a verseny. Nem tudom, olyan jó versenyezni amúgy bakker. Mindig megjön a kedvem az ilyen versenyek láttán. Most ugye ez a PUBG-s kompetitív énámat abba hagytam, az a Super People nagyon jól esett, hogy minden nap volt. Ott volt utána a Valorant verseny, arra is lehetett gyakorolni, most itt van a LoL verseny, megint erre lehet gyakorolni. Tök jó, hogyha van egy verseny, mire tudsz gyakorolni, mert tudod, hogy van tétje, vagy lesz tétje. Az a harmadik helyért megy. Aki itt nyer, az jut be a döntőbe. Aki itt veszít, az a harmadik hely, igen. Pontosan, picike, pontosan. Ez az alsóági döntő. Csövök. Ez elég jó kitolja. Ez itt hátba kell mindenkit. Oda nézzetek. Buzz. Vedd le a falat, hogy spamelti. Ami neki. 18-5-ben van, jaj. 4v2. Gigi. Tovább. Szép munka.
G. All smiles, all business from OPTIC. They are so dialed in. Harmadik meccs következik. Ha ezt megnyeri az OPTIC, akkor ők jutnak be a döntőbe. Killjoy Cosplay Girl, valaki azt írt a táblára. A DRX megnyeri ezt, akkor megyünk tovább. Ott kiégett. Nice. Köszi az ajánlást, már megnéztem a fülest. Igen, nagyon jó márkának tűnik, én magam Nova 3 mellett döntöttem. Nice, már különbözően tudtam segíteni, bármilyen kérdésed van, nyugodtan írjál, aztán szívesen segítek, ha tudok. Hello, te Valorantban hogyan szoktál bemelegíteni, hogy nincs ilyen megszokott rutinom? Szia, Swag! Én kérlek szépen DM-ezni szoktam, nekem mindig az a bemelegítési formában az összes játékba, elég sok FPS játékkal játszok, én mindig úgy szoktam, hogy az adott játékba gyakorlok, tehát nekem hiába mondják azt, hogy aimlabozzak, nekem sokkal jobb az, hogy az adott játékban tudom a karakternek a mozgását is szokni, a fegyverek tunkolását, mindenét, mint aimlabba pötyögtetni. Lehet, hogy az is jó, de én mindig PUBG-be is DM-eztem, Valorantba is DM-eztem, egy DM-et lenyomok, ha kell, akkor még egyet, de általában egyet leszoktam nyomni, és ennyi igazából. PUBG-be is, Valorantba is egy DM, nagyon max. 2, annál többet nem szoktam, de ha most valaki nagyon gyakorolni szeretne, akkor napi fél óra DM, meg fél óra botozás, az brutál sokat segíthet nagyon rövid idő alatt. Hát ezt bátran tudom ajánlani mindenkinek. Jó kis lolocska, mindjárt pörög a lolocska. Runeterra. A Runeterrával mi van? Wild Rift. Lesz Wild Rift verseny is kint Görögországba, bakker, azt is kéne majd nyomnom valamikor. Csumi, ha ezt hiszem a kiszefi. Szevasztok vele mindenkinek. Aztok itt a lombot, hogy figyelnem kell, hogy mikor jön a kaja. És kéne nézni, mikor rendeltem. Hol tudom megnézni azt, mikor rendeltem? Várjatok. Igen. Igen, fú, megkezdek éhes lenni, mire megint pont jó lesz a sztori. Tehát, igen, fizetések. $17.48-kor rendeltem, az valid? Most sorokozom, hogy 10 percre rendeltem még csak. Hát ez unlucky, ez még odébb van. Akkor ez még odébb van, mire kijön. (2-0) az OPTIC-nak. B5 ugye? Következő pályán jön, csak még itt pörögnek a reklámok. One more map. Legszépen az annyira one more map lesz, hogy egy fracture lesz, de megnézzük most a csapatokat, hogy melyik csapat hogy teljesít a fracture-ön. Ja, nem a meccs is kell a stat. Fracture-ön hogy játszanak. Fracture-ön 16-ot játszott az egyik, a másik 9-et. DRX-nek 9 meccs alatt 7 win, 2 lose, az OPTIC-nak 69%-os rate, 16 meccsből 11 win, 5 lose. Ezt meg tudom valahogy nézni, hogy ez a két csapat játszott már egymással valahol. OPTIC a DRX ellen. Tudok erre rákeresni. DRX. OPTIC meg a DRX játszott. VCT Masters Reykjavik 2022 áprilisban volt, ott az OPTIC nyert 2-1-re. Milyen pályák voltak? Askent Icebox Split. Jó. És melyik volt a másik? Ez hol van? Ez meg a Kopenhága. Ez itt volt most nemrég, ezt is megnézzük. Ez pedig Fracture Brisbane. Nézzük, mi volt Fracture-ön.
Az mondjuk beteg. Fracture-ön 13-4-re elverték az optikot. Az mondjuk azért finom. Oké. Event. Valorant világbajnokság. Nézzük a statisztikákat, kinek van a legjobb statisztikája. Jajnak van a legjobb átlag combat score-ja 266. Nagyon durva. Legjobb KD-je is neki van. HS rate. 40% van Bangnek. Clutch. 10 hozott le 52-ből. Nem rossz, kinek a legtöbb kije. Jajnak az is. First skill. Buzz. First dead kill, aki legtöbbet meghalt ő. Hát ja, adja magát. Vagy bemegy, és lelő valakit, vagy meghal. Ez ilyen 50-50-es sztori. No! Várjatok, egy másodpercet a kamerát leszedem egy picit, de itt vagyok közben. Ye is still finding value because he's playing with reckless abandon. He's just getting away with things. He's pushing into elbow, and no one's training him out. He has to run into the corner just so he can rendezvous out to safety. And somehow he doesn't get picked off. Ye is just feeling so confident right now, and there is no one punishing it. Yeah, I mean, we're definitely lacking some NA copium, aren't we? Speaking of the NA copium, we've had a lot of amazing streamers from all over the world joining us here in Istanbul for Champions. They're going live just across, I think above us actually, our desk here in the VW Arena. Chrissy is actually hanging out with one of them right now. Tarek is awake, chat! What's up? I'm Chrissy Costanza, and I'm standing here with Tarek, of course. Welcome to Istanbul. How's it been so far? It's been great. First thing I want to say, my voice is a little messed up. No, az igen. But it's been awesome. This booth we got set up here has been. Pörög a buli itt, látom. Sziasztok, ez a meccs milyen szakasz a világbajnokságnak? Ez már az alsági döntője. What is it like streaming from inside an arena when the game's going on and people are like screaming? Because it's between maps right now and it's still pretty loud. Yeah, it's electric in here, to be honest. I mean, it's not the same vibe as being at home, and I'm actually dialed into the game. Like at home, sometimes it's like we watch so long I start snoozing off, but this has been like an experience that igen, otthon egy picit be tud nézelődni, de itt azért nem tudsz annyira. I've been here like 3 times. This trip, we didn't explore that much. I know some of these guys have that we're hanging out with, but I would like to still check stuff out because it's been a while. But Istanbul's beautiful. I mean, there's a lot of stuff to do, and if we get the chance, hopefully we can. Yeah, it's been so cool being here. So, obviously, we only have a few teams left. So, of the teams that are left, who do you want to take it all? So I had DRX in my predictions initially, and you know, yeah, it is looking great for them. Well, this last map maybe not so great, but they look really hot. Yesterday was nuts, and I would still be down to see them win. But between them or OPTIC, I go for them or OPTIC because I think DRX is a sick team, but OPTIC's NA, so. Damn, you're gonna do loud like that after OPTIC they just swept OPTIC? No, like loud, like I love the Brazilians, and I am an honorary Brazilian as well. So honestly, whoever wins, I'm happy for it. I'm just happy to be here. It's fine. Mindegy, hogy ki nyer. Lényeg, hogy itt van és jó a flash. Separate of this tournament, then. If you had to pick 2 teams to be your dream grand finals, who would those 2 teams, regardless of how they've played, just who would you like to see play in a grand finals? Like teams that were here? Any teams in the world. Bármilyen csapatot mondhatna, milyen 2 csapatot látna, akik összecsatáznak. We decided not to, but yeah, Sentinels versus you know what, 100 Thieves. I think that'd be a sick finals matchup. So one day. One day, all right, one day. Well, thank you so much. This is Tarek. Thank you so much for joining us. Obviously, you've probably seen his streams, but if not, he's co-streaming from this booth, so you should check it out. I'm Chrissy. See you guys in a bit. Nice. I love that Sentinels made it technically. Through Tarek. Who could have assumed? Végül is Sentinels kijutott Isztambulba, csak valószínűleg nem így akartak kijutni.
play Norception versus EDG, honestly. You asked for some I'm in NA a culture. You asked for some NA Cove. I mean, you just got it, so. Nice. Yeah, I mean, speaking of NA, Tehát Márton itt igazából itt van a ágrajz, ha megnézed. Vagyunk alsó ági döntő. 2-0-ra vezet az optikbe, és frissítjük, hogy ez teljesen jó legyen. Mindig nem frissítették be. Na mindegy, itt van optik vezet 2-0-ra, és ugye ez BO5, tehát ha még egyet nyernek, akkor ők jutnak be a döntőbe. Ennyi igazából a történet. A Loud az már várja őket itt. A Loud már tudja, hogy minimum ugye nyer 150 000, de ha megnyerik, akkor 300 000 dodó. Ez a sztori. Hát most a DRX-nek nagyon nehéz dolga lesz, hogy 2-t nyerjenek, és a harmadikra is vissza tudjanak jönni. Az optiknak meg nem szabad egy picit se lazsálnia. Mert még ugye ezt nem nyerték meg, még nyomni kell. Közben egy szekésők, pucolok magamnak egy kis almát, egy szekésők, ami kezdődik a kövi meccs. Nobody has even really attempted it either. Whenever a team's gone up 2-0, it's just gone to 3-0, right? There's barely been even a map won. So this is going to be a really, really tall ask for DRX. So Seth, I don't see a way they can do it, but it's Fracture and Ascent next. Obviously, DRX beat them on Fracture last time they played, and then obviously I think OPTIC is struggling a little on Ascent. They're breaking curses. They are, and if they could just go ahead and add another record to the tally, so be it. Screw it, throw it on there. Let's just get it done. A reverse sweep, the first one ever, and the highest placement for a Korean team to date. I mean, it would just be fantastic to see, but the pressure is mounting. Like you said, Mimi, this is the point where normally they would crumble. This time, though, they need to turn into diamonds. They need to work with the pressure. They need to ascend into diamond-like beings and be able to close out 3 consecutive maps. The pool is good for them, but if they cannot get it done on Fracture, then it's all over. Maybe not diamonds, but a man that's already looking golden has been Ye throughout this series. He's absolutely been on point. And in this map, my focus is going to be on RB. Last time this team was under pressure, he stepped up on the Neon and helped them push it over the line. Well, we're into the Prime Gaming Agent Select here. Very, very crucial map for both teams. And Mimi, like you said, it's going to be a lot of Neon battles here. Yeah, and for OPTIC, it does look like they returned back to that same Neon composition. Victor, he didn't really have to do a lot when he was playing on that jet, but this is the map where the pressure's with him. This is a repeat of both their comps, neither team changing it at all. It's a classic OPTIC comp, and then DRX is like a little spin on it, right? They have the fade in this instead, so last time they played, it was a really, really big win for DRX. They went up 11-1 on that first half. This time, OPTIC's choosing into them, and they'll get the chance. DRX has to start on attack, which is different as well. RB versus Victor, I mean, you said it, Mimi. This is the one that I'm looking at. This head-to-head means so much. Yeah, of course. They're running the OPTIC comp as well, Achilles. What can they do? How do they actually turn this around? It's really tough, just given how OPTIC are performing right now, but I think that realistically for DRX, it's just kind of shaking off the first 2 maps. They need to refocus. They can't be thinking about how they lost in those first 2. They have to look at this as just a best of 1 right now, and to just take it 1 map at a time, shake off the past, focus. You know that you can play cleanly on this series. You beat Fnatic quite handedly. Do it again now versus OPTIC. If DRX can survive this map, the rest of the series is very doable for them. They just have to rally. It's about the mental game now. Well, no one has ever reverse swept here on the international stage, and if DRX want to break another curse, they have to start right here. Over to you, Saisho and Brent. Thank you very much, guys. Yeah, beautiful setup as well, talking about it, because this is it. The pressure all building on these players on the stage. And really, a Fracture-t. It's going to be asked to DRX. They're going to let that green wall just sweep Mi volt itt nekem? out of this tournament Egy üzenet, amire right now, or you're actually választ be kell, hogy nyomja. as we head into Fracture. And we've seen both sides of the coin from DRX. And a player that is going to be in the pivotal position for Fracture is RB. A lot of people were saying Copenhagen is the last chance for RB, for DRX. And this team took one more gamble. They swapped the roles around on the majority of their maps. And nagyon jó átmenet ilyenkor. They've got here to a podium position. But now they've got to take the hardest step, that extra step over the line into the grand finals. And all of this will be weighing on RB's shoulders. His neon is excellent here. It's tremendous. Neon harcok lesznek. Oda erre van kiélezve a duma. All phenomenal. But can he pull it out? Can he play to his peak when it matters most? That's what it comes down to.
Early pistol round, you can see Abby's given a Anegi. lot of freedom, free space as well. No one really contesting this one. In fact, the only player will be Ye playing drop, but he has to respect it. Obviously, the smoke in his face, not enough to play off of, so it will be a free plant. What this means, though, is that OPTIC are going to be going for a fast flank. You can see the three of them smoke off the trip. That's going to be heard, though, by Stax. And Stax has a flash to try and repressure this kind of position. Oh, and how does he want to play this? They have an aftershock. It's Mako taking contact here. Stun. Aftershock, that does take the contact into the molly as well. But a kill still flooding through. Nice little right click, but the flash pushes back for about a moment. Once more, OPTIC trading out the kills. But Mako is low. See if he can hold this angle down. RB is cooking. On the top of the side right now, finding the kills. 3 in the round, and he's looking for the 4. Mennyi volt? DRX-nek megvan. Put pressure on it and apply it with time running so low. It looks like Mav has no outs, has no options. And even if he gets the final kill, Majdnem az is this meglep round goes neki. the way of Jó, DRX. DRX idén jó beárás volt. Szép. RB, there've been questions about him. Is he a big game player? Can he step up when it matters? He's never been in a bigger game than this. No. And what a start. 2022-ben 7-szer nyert a DRX Fracture-ön. Ezt a statisztikát néztük mi is? He just was the pivotal player Valami for hasonló them volt to start nekünk is. things out, and he is going to be asked for so much more as this map continues. The last time these two teams played, Ja, igen, itt az overát láttuk a statisztikában, nem? Ja, az over this volt. one was a blowout for DRX. The last time they played at Copenhagen, it was 13-5. The set play, the damage is definitely being done. OPTIC are making this more than dangerous because it's just down to Mako. Oké. What a difference. Megkérdeztem, hogy What a change in pace. mi volt itt? Tehát instant beressoltak. A fault line into the flash. And Mako's been having a good tournament. Even a good series at times. This guy has been the big game player. Oh, and look at this. Na most erre valószínűleg nem számítanak. have no idea where he is. There's no way. Ajjaj. Got smoked off earlier on, and they're re-clearing these spots. At some Hogy point, nevet they Mako? think he might have rotated B. Mako's got to know that they've reclaimed a couple of these guns. But they cut noise. You got to expect that it could be planted over towards B. Yeah, he's been found. Patience. What a risk. But as Ye disappears, that might have been his OPTIC 2 napot hozott, igen. 2-0 az OPTIC-nak. Ezt, ha nyerik, akkor nyerték az egészet. All of this patience is giving him a free spike plant. Yeah. He still has a molly, but there's no way that Mako thinks he's safe to get the plant and reposition. He's got to anticipate that there's at least one player here on A. He saw Ye disappear in this direction, though. As soon as the molly's committed, he's got to go for the plant. Breaks a trademark. Cuts off that one angle. There's going to be that free plant. The players of OPTIC, well, converging on his location. Very low on Victor. Ye is the first shot. The first fight. It gets taken down. Mako unable to make something at the moment, but he did play it Előtt még egész jó lett volna, mert a Viktornak ugye Neonnak 8 HP-je volt. Nice. Try. And the other 4 players, all of their hopes Szomorú. rest upon Mako's shoulders. Because that is a disastrous round to lose. It really is. After RB just won the pistol round for you. Look at this again. The flash play, and it all goes wrong. And it's one after the other. Just a small amount of utility. What is that from FNS as well? What is that second kill onto Stax? The headshot Double with the spray down with the frenzy. Ludicrous. He's smiling. He knows that they got away with murder there to a degree. But it was the read on DRX's sand play. That's the big thing. Teszünk, most fogyott el zöld alma. Timing to throw that flash and crunch them while they're vulnerable, while they're midway through getting to the site. Best zöld alma. Nem lett jó. Nem szelte. Clear out these corners though. And a similar setup defensively to the pistol round. Oh, they're crunching. Ajaj, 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 az buli lesz. Pushing out aggressively. Only Ye to collect on A. The player's contained, but okay, OPTIC are backing away. Not willing to take a long-range fight. DRX need to group up De volkolnak ott vissza 3-an B-re. Now that they've got a bit of noise though, OPTIC's defense looking far more standard. 3A, 2B. Na, ez B-n, ez a egyszerű történet. So downside of these neon comps is comes down to those early big plays. If you're unable to get value out of it, you don't really have too many tools to try and push back.
Na, átvakolnak B túloldalára innen. DRX are making sure that they don't take too many unnecessary risks, really trying to maximize what they can get out of this eco. Ebből mi lesz? Jön hátba áral a izé, Brim meg a Chamber. Ennyi volt ez leves. Előtték magukat picit. 20 szek. The avenue to A was open for a second, but FNS is going to get there before the Na, rest of the DRX players. ott van bent. 10 szek, ez leves. Just running down low here with just the Spectre and the Bulldog. There's 8 seconds remaining, and they've got Ez leves. the watch on the crossfire. Tries the bunny hop across. A sétálon bunny hoppolni, hát ezt nem is tudom, hogy gondoltak. And so far there is a very clear game plan for Optic. They're going to play a stack towards Optic az most úgy látszik jobb formában, mint a DRX, akárhogy nézzük. Jobban összejönnek a dolgok nekik. Very, very active defense. This is the round that is going to be mattering the most for DRX. And here it is again, that same setup. It's a 4-player stack towards B. Only A with his op on A. So they're going to be pushing aggressively out from all Hát, ez érdekes, igen, ez az AVD-s, hogy kis Chamber barát egyedül ott szotyizik. Love this smoke as well that Marv has put down. Creates a lot of pressure for these DRX guys. They're going to have to be diligent in terms of how they push through it. Yeah, they don't really have any big tools to Közben ZRS nagyon szépen köszi az 5. hónapot közelítve, már a Barik között 5 hónap, mindjárt megvan a fél év. Nagyon szépen köszi a támogatást, mindig hogy vagy? Hali. Mivel nyomod mostanság? Közben Lokren, nem emlékszem, hogy azt a 13. hónapot mondtam, de ha nem mondtam, akkor most köszi még egyszer a 13. Twitch Prime-ot. Köszi. B-n jobban vannak oda izé. Szobrozva. Izomba berásolt oda. Winning out the fight, but only for a moment of time because Ye is still present, still waiting. The operator in his hand. Ez a Ye gyerek nagyon jól nyomja. Végjárt el Twitchen kevés az idő. Hát Zéles, ne viccelj, nincs ezzel semmi baj. A lényeg, hogy most itt vagy. Meg hát ugye ez a jó, hogy zajlik az élet, pörögnek a dolgok, meg az események. Ez már is 3v2. De nem lehet meg sajnos. Na? Brimnek ez jó lehet. Egyelőre egy másik hátra megy, ez hozhatja. Ez hozhatja. Ezt le is hozzon akkor szerintem, ez szép volt. Ja, ezt lehozta szép, Brim ulti most lehozta. Annyi neki. Jó, ez szép volt. Az kellett az a Brim ulti, hogy így szétválassza őket. Ilyen gyorsan lát. Ők se tudták azért reagálni. As soon as he got the spike plant down, orbital strike got online, and he just stayed tucked on top of the spike. But the way he actually used his ult was great. Perfectly timed to force this push. And it forces a 1v1. Opa. It forces the 1v1 and it threatens like he could have pushed towards sand. Yeah. Obfuscates all the movement. And that gets DRX back in the game. What a cool round as well. If you remember back, they also had the fake from RB to even set up for the plan to get down in the first place. DRX do win the round, but ended up losing everybody in the process, so it's a half armor across the board. Brimstone parancsot beírtad Nitrót, ilyen Brimes line-upok vannak az összes pályára, valakit érdekel. Egész jó cucc szerintem. There was a phone line to try and stop that as soon as the fast lane came up, but DRX being pushed back at RB! What is that? Melted! Abba izomba bement ott mindenben, molóba, robbanásba. DRX are left in a difficult position, but they're fighting their way out of it. How are they doing this? Buzz! Absolute maniac positioning. 3 HP-je van Jaj barátnak. Na ebből mi lesz? Jól csinálja, mert alul átvolkol. Valószínűleg arra nem fog számolni. Ez jó lehet. Valószínűleg tudja, hogy úgyis ott van fent topon. Mindenki rotál mindenhol. Az nagyon jó az a timing.
Istenem. Istenem. Ez olyan szép volt, bakker. 3 HP, aztán mégis lekeni. A VP. Ennyire jó a VP. Nézzétek, milyen kis mosolyt odakent a végén. Másik Palinak annyira nem tetszett a sztori. Akkor át rávert az asztalra. Ezt nem tudtam amúgy a Valorant, hogy rézseljél. Ez fura amúgy, hogy itt csapkodhatnak. Az tuti, Benz, az tuti. 7-2-ben van megint. Hát konkrétan a verseny legeredményesebb játékosa, a jajbarát jelenleg. They were destroying OPTIC. It was a difference maker. And this time around, OPTIC, even though 2 of their players in tower were stunned up by the Rolling Thunder, they still put out enough utility to eviscerate RB on the entry. Just more than ready for it. OPTIC have been ready for everything that DRX have thrown at them in this series. Hát most a DRX kis szotyi kis pisztolyokkal bemegy, ezt valószínűleg OPTIC lehozza a rendes vagyokkal. Serious legwork getting put in the prep department. Sokáig nem élt. Az a kés az jó lehet, mindjárt eldobni. Nem dobja? Nem dobja. Jó, futnak vissza ára. Mondjuk az még az finom lehet. Ez jó lesz. Ennek a fustok igen ára. Az a neon, figyeld, hogy berepül. Hagyjad már! Le volt stun... Hagyjad már, le volt stun és egy golyót lőtt ki, és... Mi? Ezt mutassák meg vissza, ezt nem akarom elinni. Hát amúgy optikus nagyon kemény bakker. 10-3-ban van, 6 kör alatt. Nézd már, be volt stunolva, figyeld, egy golyó. Hogy? Te jó Isten. Azt most azért beadta neki, maradjunk annyiba. Wow. És egy kis szünetet kértünk. Ki kér szünetet? OPTIC? Mindenki az OPTIC, valószínűleg a másik DRX valószínűleg. Nagyon keményeket lő. Jéj barát. DRX timeout, fél perec. Na? Szerintetek lehozza az OPTIC? Harmadik mapot is egyből? 3-0-ra? Végigverik a mezőn? Mert akkor igazából utána... Pörög a LOL tovább. LOL prac. Na mit kéne, hogy csináljon a DRX? Nem is tudom. Az igen milyen izé, szemcsi. Snowboardos izé, szemcsibe megy valaki? Verseny nézni. Nice. Cool, calm and collected. The players popping off, but they are trying to carve out their spot in VCT history. DRX with massive ultimates to work with. Na, RB barát, megint beugrik valahova. Mindig beugrik valahova, de mindig lekenik. És már is 3 vőt a sztori, az ennyi. Csak nézzétek meg a izét, tehát ők, egyik már bent van a szájton, a másik még ki se tud menni, a másik két társuk meg itt szotyiznak, be se mentek. Itt olyan, mint ellene csúszva a csapatnak az egyik fele. What? Mi történik? Mi történik itt? Sok előnye van, kicsit felfele tartani a monitort, mint hogy a profik is szokták, ezzel vagyok FPS-ben. Hát, lackó, általában az emberek úgy ülnek, hogy a monitorodnak a közepe az lefele van, ahogy nézel. Tehát nekem ugyanúgy a monitorom most egy picit úgy van állítva,
hogy a szemem elől, hogy ránézek, úgy legyen hozzám pont. Ezt ennél nem tudom elmondani. Annyi a lényeg, hogy a monitorodra, ha ránézel, akkor pont az úgy szembe legyen neked. Tehát, hogyha egyenesen van a monitorod, akkor ugye az nem jó. Tehát úgy kell forgatni, hogy pont szembe legyen vele teljesen. Ennyit tudom neked mondani, Lackó, yes. Attól függ ugye, mekkora vagy, 2 méteres vagy 150 centi, mekkora az asztalod, mekkora a széked, stb. Nice. 4-4. Lovely reposition. So intelligent to take the fight before FNS was ready. Hát ezt tudom neked, Lackó, mondani, ezek alapján, ha beleved a monitorod szögét, akkor úgy jó lesz. Szemegy sikja párhuzamos legyen a monitorral, nagyon szépen hangzik így húz, igen. Pontosan. Mako has been a demon so far. It feels like he's the only player that's able to access his form throughout the tournament in this series. The rest of DRX not able to get up to their peak when it matters. Brimstone ulti, B-re jönnek, de hát a B-side üres konkrétan. Most már 2 bari visszajött. Na, le kellett pattannia. Értem, most rázzáltam, hogy fontosan lefelé egyszer egy kicsit be is állítod. Hát sok apróság amúgy, ezen múlik, hogy most hogy látod a lehető legjobban dolgokat. Lehet, hogy amúgy ez is számítani fog, hogy jobb legyen. RB, ne nézz jobbra. Négyen itt nagyon be fognak robbanni. De amúgy üres a B, tehát Kio van egyedül itt. És keresem, hogy pont jó helyre tart. Jó helyre tart, vágod. Le van infozva, hogy jönnek be. Csővak, szegény RB. Megint szana szétkenik. 13 HP, úgyhogy csak füstön lőtték meg. És a Brim ulti. Gyönyörű volt ez a Brim ulti. És jó bekergették oda őket. Szép volt. 2v2? And as Crash's ultimate is going to fade, Mako now has access to his own ultimate. 3 kills in the round. And a crossfire setup. Test the reset. Calm and collected. And it leaves it down to Marved. That molly looked like it missed. There might be a gap. There is definitely... Oh, just a... Oh, not quite. That's a bit of a bait. As soon as it's tapped, the orbital strike comes down. And time is just being removed. Marved has to force the issue. He has to take the fight to them. Az leves. Na, Mako. Brimstone beindul, de Molóján tényleg nem volt jó. Vagy hát nem tudom, mert igazából nem tudta volna felszedni, tehát mutatjuk azt, hogy akkor jó lehetett. Ebből a Girosz megérkezik, mindjárt itt van 10 perc. And demonstrate the way forwards. And that is what Mako is doing today. He's leading by example for the rest of DRX. Tapping into that primal. Szép volt, Mako, ügyi vagy. 13-6. Inspiring from the... Láttátok ugye a lámpán is az ment, hogy Dorko? DRK versus OPTIC. Dorko, indokolatlan Dorko. DRK, DRX. Majdnem Dorko amúgy. Ez a jaj. Jéj nem misszál sokat. Most OPTIC-nál nincsen semmi fegyó, veszik a szotyi fegyókat, de amúgy ez fú jó nekik. Ezt füst mondjuk azt lehet, hogy lefogta. Na mindegy. 4-5. DRX egy picit ébredezik. It feels like such a long time since DRX have had the lead in this game, in this series. Vezetnek, és átvették a vezetést. They just haven't been able to get a foothold into these maps. Na, most ez is. Szünetet kér. OPTIC. A bit of a back foot. The crowd certainly feels split, even down the middle almost, but I'm sure that's just because we are planted right next to the DRX cheer squad. The DRX cheer squad has been going crazy this tournament too. Comeback? Hát... Minden tudnak comebackelni 2-0-ról, hogy ez nagyon kemény lenne. Az brutál mód kemény lenne. Ye has not been found wanting today. Yeah. This guy has been putting up massive numbers. But on this map, there's been one star player. And he's playing for DRX, it's Mako. Nem, mert itt van a kajám. Legalábbis most azt írja, hogy 5-10 perc, az ikon az már itt van nálam. Ó, az öreg Viper, milyen cosplay-t, a jó Isten.
Nagyon kemények ezek a cosplayek, főleg az, hogy te a világ egyik oldaláról el tudod ülni a másikra. Masterful. It's given him that edge. A narrow lead by one. OPTIC lazára vette ezt a kört. Benne van a pakliba, benne van a pakliba. Oké, kevesebb mint 5 perc, azt írja. Jó, talán most nézni előre megyek, hogy kinyissam neki az ajtót. Ezt a kört még szerintem meg tudom várni. De füles egyik oda teszem, hogy halljanak, ha van valami. Az visszatépé, igen. RB-nek nem lehet egyszerű mindig így berássolni. Szóval itt mindig nincs. Hát, most egyet le tudott vinni, de mindig nincs nekem így. Ez egy gyors karika volt. Felébredtek, ahogy látom. Na. Jövök, srácok, egyszer. Átveszem a kaját, böröbö. But a beautiful gun round that puts the pressure on OPTIC's economy once more. Take a look at this in the replay here. Stacks backing his team up really nicely. Was anti-flash, so he didn't get caught by crashes. And GL&HF tried to swing through the smoke there as well to take advantage of the chaos. And DRX were ready for it. That is good awareness from the Korean squad. That is the kind of exec that was booming OPTIC last time at Copenhagen. In the past. Do we just run it back again? It looks like a little bit of a difference in pace, but still all 5 players leaning towards B. To break down some of the utility that is going their way, but yeah, only Ye holding down the A side with a tour de force. And if the DRX choose the wrong gamble here, if they don't do their homework ahead of time, maybe just poking out, feeling out where OPTIC could be, it's going to be the Nightfall. And he tags, yep, onto 2 of the players. FNS and Crashies are now going to be locked down onto the site. No sound to work off of now, but the utility is going to be used in this exchange on either side. Crashies sitting, waiting in the corner. It's chaos and pandemonium, but RB, he does create the space and his team can capitalize. Sweeping through the site. And Brent, since that timeout, DRX have woken up. The players are much more coordinated now. They're swinging off each other with confidence. I feel like Mako has held the line long enough for the other players to activate. But never count yet. Too soon. It's lovely confidence. Shut down El Diablo before he can get started with another one of those Twitter clips. Last round in the half. They found the opening 2 picks in that round, Brent. The DRX engage into the site. But here's another crazy stat for you. When they've been losing a player in this half, they've still won 45% of their 4v5 rounds, DRX. Okay. That's the power of Mako clutching. Yeah. Mako clutching, the coordination with the utility, anything to offset that disadvantage. When you're winning nearly half of the time when you give up the first pick, something's going extremely right. We're going to see another clash early on. That's disrespect being shown! And just plays not being made, not enough. Zest tries to trade him out, help out his teammate, but 2 players gone in the blink of an eye. Yeah, very fast play. You want to play? Trademark there goes off. It's going to slow all of these players up that were trying to burst out through A main. Yeah. So difficult for them to break through that barrage. DRX are going to be forced into a different direction now. Maka just holding space in sand. Worked his way into that deeper corner. But OPTIC are holding with 3 players on drop. Very unorthodox when it comes to this defensive positioning. But at the same time, I feel like DRX might be able to get a read on this. They knew that there was 2 players up there to begin with. Oh, wow. And they've either pushed, as they are now, or they're still there. It's a hard rotation. Na de, itt is vagyok, hát megjött a kaja. Úgy látszik, hogy a DRX ez nagyon belendült. Jó, ezt 4-re le tudják hozni. Nagyon kemény lett, de ez azért nehéz lesz 5 ember ellen. Igazából valószínűleg a KO fog előre menni, mert van ultia. Brimnek is van ultia ritékre. Hát 3-5-ben nem lesz egyszerű. Közben a kamerát most nem kapcsolom vissza, amíg kajálok. De a kajátom, akkor utána visszarakjuk a kamerát, jó? If anyone could win this round, it would be Mako. There's no follow-up off the back of the stun. Knife to the side, Maka doesn't break. He doesn't want to reveal his position with the Vandal in his hand. Holding up close and personal now. Now to no command.
And OPTIC look to try and take a fast retake. The sidestep of the movement, FNS. Mennyi volt ez leves? Több mint valószínűleg leves. Into the orbital strike. Stacks cannot withstand it. So OPTIC claim their 5th round in this half. They make it just a bit more competitive. Hero plays upon hero plays for DRX to get up to 7, but it finishes with a prime game in flawless and köszi. Na, ez amúgy nem rossz csere. 5-7, ez jó. Good half. Ez CT vagy TPS szerintetek? So this is already OPTIC performing better than expected. The second half could go in any direction. They have that narrow lead. Wow, hogy nézett ki a pali, az kemény. Making it slip. Let's send it down to the desk to break down the first half of this map. Thank you very much, Saisho and Brent. They do have a lead indeed, and a lot of that came down, Seth, once again to Mako. I mean, I think they said it. He was like the one guy who kind of showed up right now. Milyen könyv volt ott a waking up happening for some of the other players. Buzz starting to get involved. Harmadik csávónál. It's not the full force that we've been. Kis füzet, de nagyon durván teli volt írva, mert a végét járta már. The figures that he's been able to put up, the clutches that he's been able to find. Just absolutely monstrous performance on the Brimstone. If it wasn't for him, they would not have been finding these executes down the line that are working so well. And this round is an example where OPTIC has a really good idea. They run the microwave setup, kind of rolling thunder straight into orbital strike. They even have Victor sprinting in, but Mako makes the perfect play through the smoke to punish off of that push. And in the end, he closes out this round for them as well. Punishes OPTIC, continuing to aggress, and his utility in the post plant keeps them in it. It was Mako who built time for this team to awaken, and now they are awake. There's a lot of hero plays in the first half we saw on Fracture, but going into the attack side for OPTIC, Victor, he needs to stand out. Yeah, he definitely does. RB clearly pushed the pace a lot of times on that first half, but Victor needs to do the same thing here. And yeah, sure, attack is kind of the bread and butter for OPTIC on this map, 62% win rate, but it's a 7-5 half. This is still something where Victor has to be having a good game, because other than that, right, you have Mako firing on all cylinders. You need to have somebody who can disrupt what DRX is putting out there for the defense. Yeah, a lot of this does come down to the pistol round. If DRX can win out on that pistol, build themselves momentum into the second half, I think they can take this map, push us forward. But we've seen OPTIC, they're really good at these attack side comebacks. Yeah, I think it has to be a pistol round. Elég lesz, mivel volt, nem tudom, nézzétek el. I don't think that cuts it. OPTIC is still so good at this map, and DRX, their defense has been weak at times. Well, DRX, they have to win here. Otherwise, this is going to be the last map we see of them of this entire year. Bren and Saisho, let's see if they can secure this map. And it is opportunities abound to really make a mark and no, make history here. This half is going to find so much for DRX to even begin the concept of a reverse swing. Támadni az OPTIC, vagy be fogja védeni a DRX? Hogy látjátok? Be the player that has the opportunity to set the momentum, but both of these teams looking like they're going for fast plays in opposite directions. Straight up, fight being taken. The knife gets info. Crashy wants a little bit more. The opening kill, a bit of a spray down there with a frenzy. He will eventually be taken out. Victor though, slowing it down ever so slightly. And it's just a clockwise turn around the map. OPTIC going fast up tree as the rest of DRX pushed out Arcade, and they swap sides. There's a 4v4. Spike's going to get planted now, and it comes down to these OPTIC post-plant positionings. What's the play going to be made? A lot of them facing towards Arcade. Now OPTIC. Úristen, mindenki ott van fönt. Nem lenne jó, el lenne pikálni. Could be in a lot of trouble. The Prowler there is good. It gets information that there's 2 players at least in Arcade. Still has Horn. There's a flash. A concussion blast on the other side as well. There has to be some sort of pressure being relieved as well, and this is going to be coming from DRX as well at the front of the site. Fault line! The stun is going to be connecting. Those shots are going wide. And time is running low. The backstab, you can't whip this. One right click will do it, but sticking to the fuse. It's down to Zest. Half on the clock, and FNS clutches it. Az mondjuk gyönyörű volt, szép. Sealing it for his team. What a day from FNS. OPTIC take the pistol and look to tie things up at 6 apiece. And FNS is able to deal with the pressure in front, has the presence of mind to block the defuse, and I think at that point he just won on time anyway. He did. But he turns around and deals with Zest for good measure. Unreal scenes from the IGL of OPTIC. Maga már a spray meg a tájtól, mert csak a kárt kell, az mennyit kell nézni még a streamet, fél órát?
super pivotal rounds. But we saw in the first half, the anti-eco coming out immediately after the pistol. Can DRX do anything similar? They're not in the right place to catch this play. There's no gamble towards the right area of the map. It's going to be Ja, hogy ez a holnapi a döntőn. Aha. Nyomom majd a streamet holnap is. Ugyanígy, tehát tudjátok majd itt nézni nálam. OPTIC giving them a taste of their own medicine. Dash and a skip and a hop over the way. That does cut up the angles enough, and now a bit of a pincer from behind, but that's shut down easily. De jó Isten, mi történik itt? Azt a... Nagyon beteg. Picking up the kills and tying us level. 7-7. Nagy ekohánt volt itt. Still need to maintain an aggressive look on the defense. They can't afford to get scared. Normally, it's going to be the defensive teams on Fracture that set the pace. And we're looking towards RB at the bottom of the table, 7-14. But he was doing a good job on the entry in terms of creating that space and fulfilling his role. Looks like his job is going to be to... Hát igen, Karrier valószínűleg ez lesz, igen. Hát mert most ezek a körök lesznek a fontosak, amikor a DRX is meg tudja venni. Absolute chokehold on this map so far, and it's one side, but as I say that, Yay, maybe exploring a little bit too far there in Hall's big playthrough of his life. A bit of spam there. They expect there to be almost a reposition, and Buzz, oh, he's in a lot of trouble, somehow gets one kill. And the trade there from Marco, immaculate actually. Puts DRX in a position where... Oh boy. Looking great to refute this, but it's another hero play by FNS, shut down in Jó, ez fél meddig bónuszkör volt, ezt még nem nézzük, a következőt kell nézni. They had to win it. I mean, allowing OPTIC to take the lead there would have been disastrous. But DRX plug the gaps. And RB finds the opener. It's a massive one. Yay is currently 10-5 in the series right now for first kills to first deaths. So anytime you can punish him, it takes a huge tool out of the arsenal of OPTIC. With how well FNS has been playing though, they're heading into round 16, a big eco swing round, with a rolling thunder to play with on attack. Massive. Here we go immediately. Yeah, no time wasted. Pure speed, once more injected into it. Be a molly used pretty early there by Maka. That's to try and stop any sort of aggression that might be coming their way. And guess what? Well, he wins the opening fight over towards Halls. Fight being taken. That's off the Prowler and stunned up. Mako, you absolute demon! One after Megkérdeztem, hogy mit csinál Mako? Under the mighty Te jó ég! Mako, all will fall. And Yay opened it up, but this is too much. What a play. 22 kills across 16 rounds here for Marco. Just insanity. Just destroying OPTIC. Pure insanity. And yet the scoreline's still close. Bizony, Bence, még bármikor bármi lehet. What an absurd individual effort this has been at times. But the play there was coordinated. Yeah, it was a Prowler, there was a stun, I believe, as well. Yep. 30 seconds left. And Marco swings through heaven. Completely the rest of OPTIC distracted. As he picks up Hát láttunk már ugye comebacket 12-ről. Meglátjuk. Hamarosan kiderül, hogy most kövikörbe az OPTIC mit talál ki. It's going to make OPTIC more reluctant to run that fast play through Arcade. 10 seconds left. And anytime you can keep control of Arcade for free, you allow your focus to drift to the rest of the map. More importantly, in the immediate future as well, OPTIC now losing 4 of their guns into this one. They were dipping into the bank a little bit to try and afford that full buy. So it's going to be most likely the half buy around Yay, who hold on to that operate, but what a play by Mako. I mean, the hero moments. But the utility's so good as well. Yeah. The Prowler detecting the position of Victor. The stun gives him a free kill on Crashies. Hát még azért kicsit várni kell rá, mert még egy kis timeout azért kipörög az OPTIC-tól. Na mit dumálnak vajon? Ez kár, hogy nem tudjuk hallani. We need to see DRX take the bull by the horns and start controlling this game. Because it's felt missing. We've seen it in glimpses, I think, earlier portions of this series.
They've been using utility to try and clear out Ye, but he's been disrespecting them at times. Yeah, not teleporting away, no rendezvous being used because there hasn't been the follow-up. The confidence has been lacking at times. But the more the DRX can get a read on where OPTIC are going on the map, the better they're going to be at shutting it down. And OPTIC so far in their attack have been running something somewhat one-dimensional. They've been putting heavy emphasis towards B. This is after the pistol. Heavy emphasis towards B. Elég Bence a monitor bekapcsolni, más nem nagyon kell. Nézzük Makónak az ultiját. Brimme 22, ez beteg. On the half buy round, something that OPTIC have been very dangerous at, remember, on the half buy round, OPTIC lean A. Zest is going to have to be a miracle worker because the man is about to get swamped right now. I'm not sure they're going to go fast here. I mean, fast with stingers would be a good idea, but you might want to make it look like it's only A again. It is going to be quick though. Yeah, Haunt over the top. Stun bolts used off to the side. Zest will respect it, so he's going to be backing away to try and anchor into the corner of the side. But this is a dangerous position to play when Marv is holding onto his ultimate. Might not want to use it in the half buy, but it is going to force the positioning and force the fight. Crashies has taken the ult orb, so I think they are going to invest ults this round. Here we go. Otherwise, you just die. Save it for the next. Yeah, holding a couple of the abilities. I believe those are smokes. This is going to be a big exec, and the Halls players are starting to creep forwards. They've gotten Halls for free. Prowler's going to be alerting at least some presence. A flash play, Zeston Stagswell cleaning it up. And a lovely stuff from RB to screen transfer. Just another day in the office. Oké, hogy ilyen hálbáj volt az OPTIC-tól, de be kellett védni szép. DRX deal with that one beautifully as well. The Prowler giving them enough space and RB coming in. Getting so ott már ráfér, hogy valaki versenyen akarta bekapcsolni. Volt arra is például, hogy valaki meg versenyen kapcsolta be. The crowd wants to see a map 4, Bren. They want to see a map 4. DRX are in the lead. Another round like that, and it will seem like an inevitability. The ultimates behind them. Opportunities to really cement that lead, convert it into a map win. So it's a half buy round over towards A, and immediately, as soon as it's a gun round again, we're back to B for OPTIC. Yeah, and Buzz has to be the man of action. A crouch peek, surely they don't take this fight like this. Jiggle causes Buzz a readjust his crosshair placement. A bait and switch play maybe? Yeah, they didn't take it though. But this is such a tight angle. Everything on this shot that might be about to be made. The pressure just overwhelming. He almost got a collateral. And a clean shooting from Buzz. Beautiful way to open things up for him. And instantly he's going to be forcing out the rotations here. Mako on the side once more trying to anchor, but only the one going to be gained before eventually the trade is there. FNS, another hero play, pushing forwards. Here's the reload! And almost misses the shot, but okay. Reclaim a bit of positioning. Still being fought by RB. There's that confidence we were asking for a little bit prior. Pop flash play though. Crashes is the last player standing for his team. Last bastion of any chance to find their way in this round. And when he's deafened and blinded, can't see a bloody thing. To defuse, fragment nades. Winnable. Winnable for him. A lot of damage done, but Buzz has been good for it. And that round is a beautiful one to take a look at. All of the ultimates there dictating. Szeptember az szeptemberig tart, október az már más. Ha a streamen nyomsz egy jackpotot, akkor ugye elméletileg bejön ez a szeptemberes felirat, hogy befejeztem a kaját. Rá tudsz menni itt van 9:30-ig. Itt van a Learn More, meg tudod nézni, hogy pontosan meddig, de hát valószínűleg 30. 23:59-ig gondolom. 125 000-en vannak. Nice. 7-11, na nézzük. Megint nem nagyon van pénze az OPTIC-nak. Ez lehet, hogy DRX lehozza ezt a mapot, és akkor utána megyünk a Skentre. A Skent az mondjuk jó pálya lesz. Köszi a sprayt, Barik, nagyon szívesen csukjás. Egészségedre, Gigi. Csigú villóbajnokság volt, el is küldték haza a versenyzőt. Tényleg? Kapta halt. Hát még kész szerencse, hogy csak azt kapta, semmi más durvábbat. Nem is értem amúgy. But the next maps of Ascent and Haven, you could argue that they favor DRX. I mean, maybe Haven is completely even territory, but yeah. Hát elég ebben vannak odaállva. Állott a füstbe mindenki is, abban a füstbe van benne. Clean up this round, this map first. If you are DRX, a beautiful little play there from OPTIC to try and get themselves into the site.
Arra bemennek. OPTIC are holding for it. Look at the up close positions that they're playing inside of the smoke just in case there was a fast retake and it's a reclear. Szavargis hali-hali. Try and take sand control. Stacks got caught before holding the rolling thunder. He's not going to make the mistake again. But now they have Hop, az jó. Smoke is causing a lot of issues for them. Prowler over the top, dash down to the side. Damage is being done. Sorry. He didn't claim the kill, and now the rolling thunder. He gives an opening with the horn to their backs, one after the other. DRX az most nagyon beindult, bakker, te jóisten. Nem hagyják magukat. Nice. Nem tudom, hogy vagytok vele, én nagyon fázok, bakker, nem tudom, mi történik kint. Hány fok van? 13. Érdenek jönni a fagyok. Az vagy, hogyha fázok, akkor mindig tisztogok. Kulcsistább vagyok, vagy nem tudom. Van bármi ötleted, milyen célkeresztre váltsál, vagy hogyan vedd rá magad, hogy ne váltogasd? Vagy hogy nem-e baj az, hogy váltogatod? Célkereszt? Hát, ne váltogasd, egy célkeresztet nézd meg, és ami szimpi, nyomosd azt. Nincs értelme váltogatni, egyet szokjál meg, és nyomd azzal, tehát úgysem azon múlik. Egyet szokjál meg. Mondjuk az váltogatni kell előtte, hogy tudd, hogy melyik az, amit szeretsz, de hát nincs az a baj, hogyha váltogathatod, Deadfox is váltogatja, ugyanúgy lelő vele mindenkit, de ő mondjuk lelő vele mindenkit mindenféle célkereszttel. Ha te is lelősz mindenkit, akkor váltogathatod nyugodtan. Hát, ez most valószínűleg DRX-es pálya. Ezt azért OPTIC-nak nehéz lenne innen visszahozni. 2-1, akkor megyünk Askentre, és akkor ott meglátjuk, hogy ott mizu. Pici terelés ide. B-re, és valószínűleg mennek vissza, volkanak vissza. Hát ez le lett buktatva a kör. Már mennek is vissza, Unlucky. Unlucky. This is going to end up finishing A, and DRX have 3 players there ready to wait and receive it, including Zest, who has Nightfall. Nightfall here could crush a push. Yeah, it's a lot of utility though that they could. Hát Bence, az sokszor megtörténhet sok helyen, igen. But it's a play for a play, and now the Nightfall into the flash. A neon. A play was attempted. That trade is there though, and now Victor taking space in S4. It's a complete wraparound. It's a complete pivot. Visszamennek B-re, vagy mi a terv? Mennének, de nem olyan egyszerű. Makó az nagyon megnyomja a gombot most. 2v2-18 szek. Stacks-ha itt lő egyet, akkor megnyeri a kört. Ezt megnyerte. Még nem biztos, de megnyerte, húzza az időt. Nem tudnak lentelni. De itt... Bakker. Bakker. Az még nem rossz. Szép. Kellett. Marv, de ezt jól csinált, ezt a DRX-es most nagyon elrontották. 25 kije van Makónak, te jó ég. Nem rossz. Here you see in the replay him winning the 1v1 at the end on Buzz, but the most difficult part was forcing a fight against Stacks. Majd szétverik az asztalt mindig. Nagyon nem szimpi ezt, hogy ütögetik az asztalt, nem szól rájuk a kós, hogy ezt hagyják abba egy... Ilyen versenyen azért bakker, mindenki előtt ne ütögessék ma az asztalt, otthon azt csinálsz, mint akar, de hogy mindenki előtt csak ne nyomassa, mert valaki Valorant Silver körül. Barna, gyere fel a Discordomról, ott vannak Valorant csoportba, szobába ilyen emberkék, akik játszani szeretnének. Ott biztos találsz magadnak játszótársat. Felkértél DC parancsot, beírod, és már tudsz is jönni. Az jó lesz. Jóak lett, igen. Not opting to use the ult now, but there is a bit of running going on. The jiggle peek once more. That is going to be a tag into the kneecaps. Crashes though. There's the ultimate. Rips through with the rolling thunder. A lot to try and combo this. Ja, parancs, felkértél DC. The judge in the back pocket of Buzz. His drop crashes to his knees. And a forward play by Marvs. He's making all the risks in the world, but not enough to take the map away. Megvan az első pálya. Look at that reaction from Buzz. They're fired up. A DRX-nek 2-1. Egy pálya meg van, hát még 2 pálya kell nekik. Az OPTIC-nak meg egy.
Még vissza lehet hozni 2-0-ról és ugye 2-3-ra. Nem lesz egyszerű, de azt kent statisztikákat megnézzük. Hú, ez az optikus gyerek, az jól beöltözött oda. De nézzük. OPTIC és DRX statisztikát keresünk. Azt kenten az valószínűleg itt lesz. 50. Hol van ez? Sajtok, eljöttem rossz irányba. Statisztika kell. Aj, nem statisztika, a meccsek kellenek. Itt kell az optik. És az optiknak kellenének a izéi. A map where OPTIC play DRX's old triple initiator comp. It's murky ground from this point. Ezt kerestem, nem tudom, miért nem találtam meg. Tehát meccs statisztikák kellenek. Igen, itt is statisztika kell. Aszkenten játszott 90 meccset az OPTIC. 52-t a DRX. 81%-os win rate, az nagyon kemény. Meg 62%-os win rate. Hát... nem tudom. A win rate az ide a DRX-nek ez ugyanúgy jobban dukál. Hát lehet 2-2-re visszahozzák? Nagyon jó kérdés. Most erre kíváncsi leszek, hogy mi lesz, de ezt most szépen lehozták. Az egyszer tuti. HyperX pont GG per VCT. Most tudom, hogy van ilyen HyperX segér. Jó. Pörögnek itt izék. Rumi Royale. Meg lett végül is az összes izé? Drop mindenkinek? Nem maradtam picit, hogy akkor most meg vagyunk-e, vagy nem vagyunk meg. Talán te voltál az, akinek meg volt mind az 50? 2-1. Neked meg lett, nice. És kinyitottad már őket? 50 kulcs, 50 lehet, az ami rengeteg, nem? Miket kaptál belőle? Közben álltok olyan jól csak jutózkodni. Miket nyitottál ki belőle? 13 skin lett belőle használható, ami nem is rossz, hát ne viccelj, 13 használható skin. Ez több mint tökéletes. Nice. Hát GG hozzá, gratula. Közben Mr. Sullivan, nagyon szépen köszi, 5. hónapot, nagyon szépen köszi a támogatást. Mi újság, hogy vagy? 1000 éve nem láttalak. Hogy vagy, mi történik veled mostanában? Itt most éppen pörög ugye a Valorant világbajnokságnak ugye a alsóági döntője. Az OPTIC vezet 2-1-re, most jön a 4. pálya. Megköt diszkora nyitásokat. Nagyon helyes, Royal, nagyon helyes. Mako Showtime, hát konkrétan amúgy lehet róla hogy beszélni, mert most nem is tudom, hogy 30-at lőtt, vagy mennyit lőtt, 27-13. Nem rossz, nem rossz. 27. Ez rengeteg, te jóisten. Ez nagyon sok bakker. Köszi a kérdés, minden rendben, szép estét kívánsz. Nice, királyság, örülök neki, hogy minden rendben maradjon, és így. Maradjon, és így. Uff, miket lőtte, jóisten. Gyönyörű. Tök mindegy, milyen karakterrel játszol, ha tudsz lőni, akkor mindegyik karakter tud izé fejeseket osztogatni. Ezt mondtam én mindig is nektek. Gyönyörű. Pff, bakker.
Most nézted az videót, nagyon jó lett, mint mindig? Nice, örökre tetszett, Geri. OPTIC close a best of 5 series that wasn't a 3-0. They've never been able to close that series a best of 5 when they drop a map. I'm just saying. Here comes the copium, baby. I'm on the train. It's over. I might be right there with you, but I want to talk about a head-to-head of the two of the star players in this matchup. It's been all about Mako, but Jaj. Yay versus Buzz. Jaj és Jay. J és Néman Bob. 220 kombasszor KD 1-2, ott meg 2-12 és 1-3. Milyen kis boxos képe van Buzznak. Miért akar ő boxolni? Valamikor egy jó Rocket League stream. Nem hiszem, Bence, nem szoktam Rocket League-ezni. Nem vagyok nagy Rocket League-es, az a baj, hogy én nem tudok repkedni velem, meg a labdát a levegőbe pörgetni, én csak úgy játszom azt a játékot, hogy a labda a földön marad. A levegőben nem tudok vele trükközni. Nem is nyomom a kontrollerrel. Azon az én játékom sajnos. Az ilyen bronz szinten elfenolgatok. Na, Every Jonas is itt van. Mesélj, Every Jonas, mit mondasz nekünk? Hanging out with my friends here in Turkey, watching some games, having a good time. This is great, honestly. Is it true that you did teach Crashies everything he knows about lineups? I would love to say yes, but that guy is cracked out of his mind, and there's no way I'd ever be that good, so no. Have you been impressed by the lineups, specifically the Sova lineups, obviously, that you've seen so far in this tournament, or are we lacking? I think that there's definitely... So the thing that people play recon lineups still, but shock dart lineups are kind of like, unless there's a Viper there, people don't really do it anymore. So it's a little bit sad, but that's Riot's fault, because they, you know, they nerfed the shock dart. So Riot, you know what to do. Throw in hands, virtual hands, verbal hands on the stage. So we're in Turkey, we're in Istanbul. Have you learned any Turkish so far? Luckily, my mommy, also known as Fade, has taught me one word, and that's teşekkürler. That's the most important one. Other than that, not so much. That's about as much Turkish as I know as well. So we have to study up quite a bit more. Last question though, who do you think is going to take this match, and then who do we think we're going to see in the finals? OPTIC. I recently moved to America, so people are like trying to push me against the green wall. But I have to say that I think DRX will come back from this. They are like some serious comeback kings, but Brazil's going all the way. Right. You heard it here first, so we're seeing Brazilok megnyerik. In the grand finals tomorrow, according to Average Jonas, and Loud is going to take it though away from DRX. Thank you so much. Menje meglátjuk, hamarosan kiderül. Peace. Teşekkürler. That's what it is in Turkish. Anyway, the most important thing out of the way, let's talk about the word we want to teach soon. Don't think I'm going to be doing that, for sure. Fade, how do you say it? Fade Ane? Ane. Okay, Fade Ane. perfect. There you go. Yeah, very good. Or you can say Mako Baba, which means Daddy Mako. Aztán hebben eljutunk odáig. Icebox és Pearl lett kibannolva. Kíváncsi vagyok, itt mi alapján bannolnak. Az alapján bannolnak, hogy melyik pályán nem akarnak játszani, mert hogy arra nem tudtak annyit készülni, vagy az alapján bannolnak, hogy a másik csapat azon a pályán nagyon jó is. Azért bannolják azt. Csumicvixi, mizumizu vagy, hali. A Skent is nagyon jó pályán, nagyon szeretem, egyik kedvencem a Bind mellett. Nem is tudom, hogy most amúgy valorantozzak-e, vagy lolozzak, de amúgy loloznom kéne a verseny miatt, de most nagyon megértekedem valorantozni, bakker. Nagyon nyomnám. Jó vagy a Valorant, aztán elég nice. Hogy ment a ranked? Hogy ment a ranked? Only win? Kettő win, egy lose. Hát az egyel több, mint lose, tehát ez teljesen jó. Nice.
Nem is néztem, hogy vezetékes segélyrel nyomják el, vagy sem, nem, majd most szemezek, eddig egyet láttam, az vezetékesen nyomja. Gyerek, az jól fászhat, a póló is van rajta, a pulcs is van rajta, meg a pulcsra felvette a csapatmezt is. Most pörögnek a pikkek. Szóval, KO, eddig ugyanaz minden. Killjoy ott Astra. Feed Omen és Jet. Hoppá! Hoppá! Miért nem Chambert hoznak ide? Be kell desselni a Jettel? Mondjuk Chamberre nem tudsz bedesselni, ja. Az mondjuk kemény, hogy eddig Chamberrel játszottál, full végig hátul maradsz, és hátulról tartott dolgokat, és most indokolatlanul Jetre váltasz, és bedesselsz mindenhova. Azért ez teljesen más játékstílus. Azt nem lehet így egyszerű, könnyű, így fejbe váltani. Főleg, hogy itt is ugye az előbb RB volt, aki a neonnal rambózott befele. Most meg ő lesz az, aki flasheket dobálgatja. Most ő is pont visszacserélt. Csomó rally. Liquid játékban van még? Nem, Perox már sajnos kiestek. Mert kiesett minden európai csapat. A Liquid is, a Fnatic is, az FPX is. A Liquid volt a 7., 8. Fnatic a 5., 6. és a FPX a 4. Akit veszít, az a 3., aki nyer, az meg bejut a döntőbe, ami holnap lesz 4-től. Kezdődik ugyanígy, ott a Loud várja a mai napnak a nyertesét. Április óta nem játszott Jettet versenyen, az mondjuk kemény. Akkor valami nagy trükközés lesz itt. Nagy trükközés lesz itt. Jó, 35 szekés indul is a buli, de gondolkozok rá, hogy felvegyek egy pulcsit itt a küsszentés határán vagyok a hideg miatt. Libabőrös vagyok. Itthon szétfogyok. 13 fok van kint, és bent fázok, vágod? Oh, az durva. Kettőt nyert az OPTIC, egyet nyert a DRX. Ha ezt megnyeri az OPTIC, akkor ők jutnak be a döntőbe, ha a DRX comeback-el, akkor 2-2 is jön az 5. pálya. Németben 9 fok meg eső. Hú, nem sokára hó is benne van a pakliban, mert már véget ért a nyár. És már tudod, hogy van ez. Na jó, felveszek egy pulcsit, aztán maximum meleg lesz, akkor leveszem a pillanat egyszer. And it was a comp they invented in the first place, as the desk was saying. Against the team that essentially invented it. Yeah, and instead... yeah, that would have been hubris on another level, I think. Perhaps. But instead they've gone for something radically different. Yeah. OPTIC in this tournament as well have only shown multiple comps on Breeze so far. So this is again a new layer as we get deep into the tournament. One of the things that OPTIC moving away from the triple initiator comp does for them is that they don't have constant information gathering. They don't know that DRX have really cut noise in this fashion. A close sniper dash into the cloudburst. Buzz wants to lead the way for the rest of his squad, but Yay, close position into the corner and nobody is watching it. It's another first kill. He's as good with them on Jet as he ever is on Chamber. What is this play from Buzz? Is in danger! Drops down! And that is so much damage being done. A double play, the double setup there into hell, and it's a fast approach as they try and take their marks! Buzz has just been unleashed. And 3 kills in a round for him. The setup, the crossfire was there. And a spike plan on top means a lot of money that they get to move into this next round with. Yay was the hero on the pistol, RB was the hero on the pistol round for Fracture. And now it's Buzz for RB. This is Ye's first appearance as Jet,
in stage 2. Just ridiculous. Yep. Na, kerestem a izét. It was all the way back. Valorantos pulcsit megtaláltam. I mean, maybe it was even Valorantos before. pulcsiban nézzük a Valorant versenyt. He's playing Jet in that. Yeah, I think you're right, Brent. I think you're right. All the way back then in the finals. All the way back in the finals of Reykjavik, the last time we saw this. DRX lehozta az első karikát. Mennyit lőtt? Mert pont lemaradtam. Buzz, azt mondta, Jettel szétkente a népet. Az elsőt láttam csak, hogy Jé lőtt egyet, utána pont 3K volt, nice. But every one of those wins has gone to overtime, and they've set records, and then they've broken their own records in terms of how deep they're going. A 1917 win, and I don't mean the year, over FPX, to be able to pull that one away. They've all gone to OT. Két embernek van Vandája, egy Bulldog, egy Spectre, meg egy USP. Tiének van Scoutja, ami Marshall, meg ugye 4 klasszik. Most jó volt. Most meglódulnak. Hú! 5-0-ba van. Két kör, 6 kill. Let's go. Nyomja neki. Oké. Eddig ez nagyon jó. Még attól függ, kinek szurkol. Nézzük, OPTIC mit csinál. Első pálya is így kezdődött, hogy DRX lehozta az első 2 kört, utána meg nem tudtak semmit. Most lehet nem ez lesz. Hát az kemény lenne, körönként 3 kill tudná tartani még egy rövid ideig. Nagyon kemény lenne. Jó meccsnek, jobban megéri szurkolni. Hát ez csak úgy fog bekövetkezni, hogyha a DRX néri ezt is, és akkor megyünk az 5. pályára. Az lenne valószínűleg a legjobb, igen. Tehát akkor hajrá, DRX! It's going to add some question marks in terms of wondering, is there a player playing on top of the pizza box? Definitely. The smoke comes down here and they're looking to set up for an A split. Fú, ez milyen jó rövid védés. Belnézel és nem tudsz 2-t lelőni, csak nagyon max 1-et, de az is szerencse kell. Ennyi volt Buzznak a 3-as streakje. Szép. Only 2 players left alive though for DRX. 2v3. They haven't broken the alarm button. 3v2 DRX. Van kevesebb. Játékossal. Fantommal nyomja az OPTIC, vágod? Csak Fantom. Mindenkinél Fantom van. Fura. Fura. Nézzük ki, Jönnek meg ott van a csapdája. Minden csapda ott van, az még ott jó lehet. Meg 20 szek. Ezzel is tudott egy kis időt húzni még. Rotation's finally going to start to come through, and FNS, he is in trouble here at the back of the site. Sees does not connect. It's going to be lighting them up though. Beautiful dart across the map, but it has to be held now. FNS does not have much to work with, but he is still anchoring. But Mako wins the fight. Down to the 2v2. The drone gets good value here. And it's up to Stacks holding close now to see if he can make some moves. Whips it around with the rifle. Ez ennyi volt, ezt a DRX lehozza szerintem. Bár? Takes it to the 1v1, him versus Stacks. It's a fake TP in a smoke, dash across the site. It's going to cause misinformation that he's looking for. But Stacks over the side, and he wins it out. Nice, mondjuk ez jó. Szép. Szép volt. Ügyesen megcsinálták, ez kellett nekik itt most. Még egy kört nyernek, akkor ez a 4-0 nekik, az nem rossz. A player that's normally pulling out huge moments. But Ascent is a bit of his playground. It doesn't matter whether he's playing the breach or here on Fade as well. Let's go. Kapcsolt az AIM, yes. Valamit nyomnia kellett, hogy valami extra történés legyen pontosan.
Absolutely dreadful. You can see him just opting to try and take some risks here. They still want to fight this one. At least they did for a moment with the flash. Hoppá! Aggresszió, meglőtték. Omen Barit 57 HP-ra. And I felt like the last time we watched OPTIC, they had a ton of different set plays. They were borrowing Leviathan's set play to put pressure onto people that were starting their default over on tiles. Then they were using all of this space in mid. Mennek vissza B-re is, de ott is maradnak állni, és ebből mi lesz? B-re terennek és ára mennek be vissza? It changes everything about their play. And it makes things much more standard, I think. There are, of course, pros and cons. You're hoping you can come out with some ideas that DRX won't have VOD reviewed. Deploying drone. But the start here of this map, very much in DRX's control, and it's another really slow round. The first minute on the clock, barely doing anything. Na, azt hova lövöd már ki be, vagy mi lesz abban? Don't have an aggressive play that works. The play now being made. Smokes going to be laid down with a haunt over the top as well. Crashes does have that recon. Is looking to try. Igen, kardjain is ugye Liquidnek akartam, de hát kipottyogtak sajnos. Valentin nem tudom átrakni oda, mert akkor meg a kill feedet takarom ki. Itt van a legjobb helyen. Dezertje van az Omennek. Majd szúgok. Igen, nem tudok sajnos ennyi mindent belerakni jó helyre, hogy jó legyen. No. 19 000-ért vásárolt az OPTIC, AVP, Phantom, Vandál. Meg még Viktor nem vett, de valószínűleg ő is megveszi. Szünet van. Coming into this tournament, I would have told you that OPTIC are much better at the defense sides. In general, Ascent is a very mennyi papíron itt a jóisten. But I think you throw most of those expectations out of the window. Not just because these teams have put up crazy attack sides and crazy comebacks, but also because of the pressure of the moment. It's the fourth map in a series that defines whether one of these teams moves on to the grand final. Dorko szponzor fölé rakom a kamerát? Hát ott van a kill feed, ott akarom ki a kill feedet. Szekés röppülön. DRX are hunting for, in some senses, so much more. Validation, maybe, as well. Yeah. Trying to live up to the expectations that I think a lot of the fan base, the community that rallies behind a team like DRX has been hoping that they can do. And the weight of that seemed like it was crumbling them in maps 1 and 2. But the comeback on Fracture, off the back of Mako. Off the back of Mako dropping 27. And now this start, perhaps some of that responsibility can now turn into enjoyment as you realize that you're actually fulfilling it. The energy is there, but OPTIC off the back of this timeout now are going to be making adjustments, notably Ye here with the operator. And this is very much a similar play that Ye usually goes for. He's got Crashies with him this time to try and break any recon darts, that kind of angle as well at tiles, just in case. But think about the way that Ye would play this on Chamber. He'd always be able to escape in a moment. Whereas now he needs to preempt it with the dash. And so these passive, not passive, but aggressive positions that he holds for a long period of time don't work as well. Yeah. He needs to be getting very mobile around the map in order to, yeah, it does. It can feel like the two agents are quite similar, but the way you maximize value can be a little different. And the spike is over towards B. This knife across the map. RB, this looks like it's going to land on A for an A fake. Knife over the top. Two players there. Látjátok így, hogy leveszem a kamerát, így láttok minden vásárlást. Még megyek ki párszor, még akkor majd láttok mindent, de talán megnyeri az első kört az OPTIC. Elég jó úgy néz ki, elég jó úgy néz ki. 2v5. The spike needs to be reclaimed, but with 22 seconds left, Marved as well. Elég levesnek néz ki. Elég levesnek néz ki. 1v4. Semmi esély. Se bomba. Se idő. Throw something very unusual at them. And OPTIC, I think we're a little lucky to get away with that. Yeah. If the defensive setup had been different and FNS was on A,
I think that round definitely works. And if FNS has his nanoswarms in more passive positions, you know, a double setup down lane, for example, or one at the switch to catch Buzz's dash, any of those kind of setups also help DRX. But the spot was just so good. Look at that nanoswarm where it is on the floor. It stops Cess coming in and just allows the OPTIC players to get back to the B site that they'd abandoned. It's a common spot that just keeps getting laid down there by FNS. No. And it does throw a wrench into their plans. Egy kis kosz. Mondom, forszívóztam fel, tehát nem lesz sok, de egy kis kosz belefér. 3 másodperces szabálygyűs. Nem volt lent 3 másodpercig, tehát így belefér a sztori. Just poking their way and prodding towards mid, looking for a bit of that information, especially this alarm bot, which they don't really know where it is. Okay, smoke. Off in a common angle. The only other angle it's really going to be. Yeah, the smoke is not great though. Nézzük, mi a taktika. Bomba B-re akar menni, az át meg pusolja ki az OPTIC, tehát ez le lesz vágva, vagy B lesz, B-n ott van mindenféle csapda killjoy-nál. Nice. Hát itt minden info megvan nekik, nagyon be vannak oda szorulva. DRX-nek haladni kell, mert nem ad akkor olyan levágós lesz. It's a counterplay in action, but all the utility in the world still gets dumped into this site. It's down to Ye, anchoring in the back, but being spammed out and pressured just too hard. Nagyon keményen bejöttek Bakker. 5-1. Wow. Lovely little reset and adjustment with the aim to make sure that it was properly cleaned up. And Brent, that is DRX finding value in a round where they got hard red. Hard red. I mean, FNS has his nanoswarms and is playing on the other side of the map to avoid getting suppressed. Yep. Ye's at the back of the site anchoring. Ye was at the back of the site. Let's go! Kill, wasn't able to do too much more, but that was the game plan from the beginning. They even read where Buzz is going to dash to. Nanoswarms are where he's dashing. I mean, OPTIC had every piece of that worked out. And Jet ultizni fog, nem vett semmit, de van ultia. The way that they entered into the site was immaculate, and no one was really anchoring in a position where they could use the fact that Buzz was disrupted by nanoswarms. Yeah. The game plan was there, but the details and the execution not working for OPTIC. And I feel like this slow pace to the beginnings of the rounds is frustrating Ye. He hasn't been able to get into this defense just yet. We haven't seen a round where Ye has dominated and pulled things back in his direction. You just can't be aggressive when DRX are containing to this degree. They're making sure that any sort of aggressive push that might come through from OPTIC is just going to be met and dealt with accordingly. And look at, yeah, you can feel like almost just the antsy behavior there, the double updraft just to see if he can catch a glimpse of someone in mid. And then here comes the drone, so now there are going to be people in mid. Ye burning both of those updrafts, but he could still go for a challenge. Yeah. Looks like he wants to fight. He wants to fight, and he will claim his reward. Pops the dash off the back of that one too. But DRX, they're not going to stop. Continue to contact their way up mid. And when you play this slowly, your executes have to be perfect. There's only 20 seconds left. The alarm bot now is going to tell and spill out a pretty familiar tale. Nanoswarm there again, cutting up. Ez a spelleket használják rendesen. Mindenki dobál mindenhova. Előzők is nagyjából ugyanez volt. The widest swing of Zest will clean him up. And where is the spike? It needs to be planted. 2v3, ez lemegy. Szóvalnak van ultia. Csak nem nagyon tudja onnan elnyomni, mert le tudják pusolni gyorsan. Closer positions, a bit of spam being exchanged as well. One side to the other. Zest is so low here. He's vulnerable to any sort of utility that might get used. What a kill to find. Paranoia is going to force the issue, and Mouth cleans up once Már more. Szépet lőtt. 2 kills to try and cover his teammates. Kettőt. Beautiful retake there by OPTIC. Az egyszer Omennek hagyják az ultit. Nem tudom, Omennek az ultiát nem érzem amúgy erősnek. That round, the time does end up being a little bit of a problem, but they still got into position. Had Crashies not been able to find that kill on Mako, azt hittem rá csak vízomban az asztalra. Had Mako been able to stay alive, I don't think this retake works. Ez elég szép volt, gyönyörű volt. It's all coming down to fine details. But DRX Nek szurkolok? Team Liquidnek, de ők már kiestek. Itt meg az OPTICnak, és akkor lesz egy 5. pályánk is.
Ha ezt a DRX nyeri, van 5. pálya, ha az OPTIC nyeri, akkor véget ér ezzel. Free Fire. De jó flash lesz az itt. Hát lehetett volna. Nice. Négy az 5 ellen. Hogy pusoljátok be 4-en? On Fracture, in the first half, they were winning 45% of them. Do DRX have what it takes here to continue the momentum going? One-way setup, 50 seconds in the round. These knives are el lett találva. definite problem for DRX when Talán hárman ott csak bevédik. Mondjuk Buzz az itt mindjárt berobban. Átmegy rajta 20 HP. 20 HP, van bemegy? Hát bemegy. Gyönyörű. Ez ott jó. 2 HP. The ceiling Hunter's Fury to try and deny this one. Time is running so low. FNS 2 health to his name. Positioning. Spike planted. He's pont elnézett. And it is just down to crashes. He's been so consistent. Egy drón itt, egy drón ott. So clean with it over the course of this entire tournament. Drón harc. But in a 1v2, the setup is not ideal for him. Szóval is volt jó. Could get information off of it, but at the top of the spike it does force in the reposition here onto the side. Back has been caught and a double face is just impeccable. Hát ja, itt még lehet a Rikon jó lett volna, de hát akkor is 2 lett volna, tehát nem lett volna jó. And if you're able to convert with a player disadvantage, as well as DRX are, it doesn't matter that Ye's getting all the first kills. Hamarosan egy picit majd el kell, hogy menjek. De jövök vissza egyből, ahogy tudok. Mondjuk a kamerát leveszem, akkor látjátok itt az OPTIC-nak a vásárlásait. Egy-két kört ki kell, hogy afkoljak, de aztán jövünk vissza. Na és te Zente, te kinek szurkolsz? Ugye 2-6 az állás. Az OPTIC ez 6-6-ra vissza tudná hozni, az nagyon kemény lenne, de attól függ, igen, hogy most Viktornak a haját hogy elnyomatja a füles. Hosszú haja van neki is. What's so interesting there about that round that we just watched as well is that OPTIC decided not to double up for catwalk control and tree control, which would be the standard play. OPTIC, DRX. And Ye were both anchoring very deep onto the sites. And that allowed DRX to get in and trade. Kiskölök így kente neki. DRX-nek van 3 ultia, OPTIC-nak van egy Killjoy ultia. Van Jet ulti, azt szerintem még nem használja el a Buzz. Speed ultit meg a Sova ultit lehet, hogy elnyomja a DRX. Ugyanára akarnak beindulni. Megnézzük Omen Mard mit alkot. Jó bulik lehetnek ott, az tuti. Nagyon nagy. Uha, ez jó lesz. Pont nem nézett ki. Jó bulik vannak ott amúgy. Azt tuti. Nagyon jó a feelingje meg a hangulat az egésznek ott a kinti létnek. És jönnek vissza. Ára betereltek, voltak sokan, de oda trappoltak. És visszajönnek B-re. Viszont érdekes, hogy az OPTIC amúgy nem pusolja ki, tehát így semmi infójuk nincs semmiről. Szépen lassan visszavolkolnak. Hát EA fogja várni őket egy klasszikkal. Le van infózva már, rotálnak át B-re. Itt meg rusholnak befele ezerrel.
Nem tudom, hogy egyre csinálja meg Buzz ezt, amit most itt végignézek, de szerintem ezt már minimum negyedjére látom, és mindig bejön neki. Egy füst ide, abba beledessel, egy füst oda CT fele, és lejön itt a lépcsőn, és hátba lövi azt, aki oda beáll a sarokba konkrétan. Ez kemény. Az kemény. And Buzz is using both of his cloudbursts to hide from it, allowing his teammates to break it. Még ott koppant egy fej. That's a wonky one. It is a weird one, but 2v3. 3. They do claim rifles in this round. Yeah, it's given rifles away. And honestly, the DRX economy is not amazing here. It might be worth Marv sticking around for these exits. Szép. Az is szép. Többiek meg túlélik. Nice. DRX az nagyon nyomja. Látszik, hogy az Ascampen is egész jól játszanak. Szép. Szépen támadnak. Hát kell is nekik amúgy, hogy a comeback összejöjjön. However, OPTIC's attack side has looked pretty good, so again, don't write these teams off yet. This map can still go in multiple different directions. Ultik ugyanúgy megvannak, viszont most az OPTICnál van egy Omen ult is a Killjoy mellé. Most sem valószínűleg el fogják nyomogatni az ultikat, mert vannak majd a körök. With that prior comp, OPTIC were fighting so much for both A main and B main. Now they have to give one of them up for the Killjoy. You can't do it anymore. You don't have triple initiators to work around, and this looks like a faster play. This is the prior conditioning, and guess what? OPTIC were not ready for it. Not in the slightest. Not ready for it, man. All that slow play culminating into this round right here, right now. As soon as they turn up the tempo. Spike planted. What a beautiful shift of the gears. OPTIC on a round where their economy could get broken, and it will be. Unless they go for the save right now. Any commitment to a retake there would have utterly ruined OPTIC's chances at recovering the half at all. Yeah. 8 rounds for DRX. And that is just, I mean, you're totally right, Red. That is a perfect conditioning. Just slow round after slow round after slow round. Hitting with 20 seconds on the clock, 30 seconds on the clock. And then within the first 20 seconds, a minute 20 left to spare, Buzz is dashing in on A. And FNS was caught with a Prowler latched onto him, running back into hell. And I think just not anticipating it at all. The call for that, I think, came off the back of the fact that Victor normally knifes that position pretty close. He ends up getting a suppression on 3 targets, and it does stop any sort of fast, aggressive play. There was no knife at play this time around. And all of the A main control for free, and yeah, look at that, just leads Buzz in perfectly. Yeah, you've got recon dart at work there, you've got a Prowler as well. He dashes into his smoke, and FNS lit up like a Christmas tree. DRX look like they're set up to go for that pivot play again, Brent, where they could go for a fast, they could go slow. It's quick again. More disrespect. At least it's shown! Fragmented into the corner, Arby will get the one, but guess what? Okay, Marv's and FNS, rifles in hand. Actually fighting for it this time, instead of sitting back. But the bad side, the downside there for OPTIC, is that they lose their Killjoy. And it makes all of that utility over a catwalk useless. They also lose a lot of their info. But of course, they're up 4v3. And that might make all the difference. With Victor still alive, I think they are very worried of a potential pop flash play through main again. But DRX have not given up too much ground. It is Deer at least in ahead, making noise there. Yeah, there's a footstep. I think Ye might have been able to hear that one. Still the Nightfall. That's going to be scattered across the point. Now with a dart to the side as well. Somehow Ye still lands a shot. And guess what? He's still going to be here, remaining right behind Dice. It's up to DRX to try and remove him, but this guy is just nigh unstoppable when he gets going. That is a huge round. Nézzük, közben 8-3 van. Elég kemény DRX támadó sztori. Ilyen 8-4-re visszahozatán az OPTIC és Brute Hardfield effektív itt vagyok, de van egy kis elintézni való lakásba, de mindjárt visszanyom a kamerát, addig is, hogy fullba látjátok a vásárlásokat. Ugye az OPTIC meg tudta venni fullra, nézzük, hogy le tudják hozni az utcsókört a csere előtt. They're silent, they group, they push. It makes it so difficult for Ye to read where he should be on the map.
Spike's leaning over towards B main as well. The reposition once more. There are so many ultimates online. Tourist Guide, keresel valamit, vagy csak érdeklődsz? Kérdezi aztán, segítek, ha tudok. They heard the knives being popped from Ye and immediately went into a protocol to try and stop a mid. This is a different direction, but Stax has got the angle locked. Did he expect Victor? But flash play, fully blinded up. He does return and eventually trade it. And now a rare round where OPTIC actually have the main control. Victor pulling out the operator. Not quite hitting that flick. But the amount of control they have on the outsides of the maps, the extremities, is massive here. Victor just has to make sure he doesn't get punished. Look at where Mako is. Yeah. Oh, he backs off just in time. That internal clock in his head. Realizing that there was a possibility. In fact, he's watching this angle. Is Mako just going to be walking into this? Lockdown's going to be used. It is going to be an attempt into B. You can feel that no command as well. Spreading waves out as well. No ability is going to be able to use here by Crashies. Did he just not anticipate it? The knife was out, man. But Victor looks like to be the playmaker. Has to try and make the moves, and has a TP recontest. That was an attempt by Marv as well to try and play back with Victor. Now the knowledge is there from him, and another pop flash play. This guy has been a bit of a miracle worker for them. Buzz was thinking about going and trying helping RB there and trading FNS. Zest is tucked behind this cosmic divide as well. One shot, finds the target, finds the mark to the cranium. Wider swing out, and Zest is still tucked. Surely the pressure's being applied. Moves backwards. Smoke gonna be dashed across. The spray down, he's got his ult. The dart team down. Ti is nyomjátok a versenyt, nem Bence, mi most csak nézzük. Itt most két profi csapat van. Ez csak Watchparty. TP up top, Marv the playmaker. Tries to make him a time, has been bought. Expert maneuvering by Zest. Hát ez elég úgy néz ki, hogy 5 pályás lesz, majd hogy ezt a DRX megnyeri. Eddig nice. Úgy látszik, hogy felébredtek, altattak az elején. Beautiful half from DRX. On a map where they're 3-0 at champions. This was masterful. The attacking round, so slow, so patient, never giving OPTIC any opportunities, and the late round plays were just immaculate as well. DRX have been on a heater these last two, and they've put serious pressure. The ball is in OPTIC's court right now to try and return. DRX have got all the confidence in the world. What can OPTIC possibly do to come back from this one, Desk? Apparently they need to stop viewing Burn. I know you had a really good half there, but how good was Zest as well, Achilles? Okay, so throughout this tournament, Zest has kind of been an unsung hero for DRX. This guy has been excluded from MVP votes, but he has put up some serious numbers in the past, and he is doing it again. I think back to that series versus FPX, the Ascent map that went 19-17. That was Zest top fragging at the end of the day after that 2-0. This guy has been an absolute monster throughout this tournament. He hasn't been at the forefront. He hasn't been as huge as Buzz, but he's still a monster. And this was a really cool round attempt here by DRX. But the thing is, OPTIC responded very well from it. This is one of 3 rounds that they won, and it was a complicated fake sold by DRX, and OPTIC still are able to respond. DRX after this, they just decide to, let's keep it simple. Let's go back to what we're normally doing, because clearly in this comp that OPTIC is playing with the Jet, with Ye, it's not as practiced. So FNS, if he's reading the game, DRX understood that that's what's happening. Yeah, I think the adaptations from DRX across this series were really on point, or across this map, I should say. Ascent is looking dominant. That's their attack side, and as we look ahead towards the defense, I think the biggest question is, how is Ye going to be playing now that he's on the Jet? This heat map is his kills when he's normally playing on that chamber role. And notice a lot of them are kind of lurking deep, getting kills towards backsides, towards spawns. Now that he's playing the Jet, he's going to be forced to be that dive, to be the tip of the spear. He'll have less opportunity to have those big moments with the op, and will have to be more reliant on creating space for his team. Well, one thing we have to consider is obviously this is a complete comp shift here. Typically at this event, we've been seeing these weak attack sides. We just saw a dominant one from DRX. And I think with the OPTIC comp, we kind of have to hedge a little bit against that type of idea where it's going to be super dominant defense sides. And it's still something that they can bring back. Obviously 9-3, it's a really tough task, but you can't go and say it's attack side, they're not going to have any chance. Well, OPTIC, they have a chance to close it out here if they can activate the 9-3 curse. Taisho and Brent, do you think they can do it? Doesn't exist. DRX, every single game that they've played recently of Ascent has gone to OT, which would it would tell you some similar tales, I suppose, that there's a chance that OPTIC could make it happen.
And OPTIC's attack sides have looked pretty decent, but that was with the other comp. Yeah. And you heard the desk talking about it, Mimi discussing how Ye plays when he's on chamber. That was starting to get figured out, especially in the game against Loud. Felt like they were getting the read on that. Maybe OPTIC afraid that that would happen again here. But let's go, we're heading into round 13. OPTIC need a comeback. Otherwise, DRX have managed to push this to map, I should say, 5. All the way to the limits. I think OPTIC are the kind of team as well. They probably didn't think that, especially off the back of the way that this series started, a team like DRX probably not capable of pushing them to that kind of limits, but OPTIC have got a lot of experience in these situations. They know what it's like to play from behind. I'm going to be looking to try and make some marks and make some moves. That's going to be the drone used early on. It forces out that fragment nade. Yeah, the fragment came out immediately, and instantly as well. That's started the lurk from FNS and Marv. They're backstabbing. All the way through. There's no one else really just playing late, though. Finally, the teammates coming into card, but oh boy! Buzz is just absolutely tearing them asunder. 3 kills in a round for him, and it was just ice cold. The OPTIC attack there, Josh, was really disjointed. 3 players coming through the main primary choke point there, but there was no follow-up from the side. There was no other pressure. Yeah, they actually went for a double backstab through Catwalk, and it was just ended up being too late. FNS picked up 1 kill on RB, and that was all that they managed to do with FNS and Marv. That could be the round that seals it on this map. OPTIC tried something different here on Ascent, and it is not working. Look at that Jet head-to-head. 17 and 8 for RB, or for Buzz, sorry. 17 and 8 for Buzz. And on the other side of things, Ye not really finding the same opportunities to get into the game. Just can't get the same value. He will be the tip of the spear on this attack side, but when they've lost the pistol, there are so few rounds to give up. There's no room. There's no buffer room anymore. No. Not on this map. And DRX have done such a fabulous job of putting OPTIC in a tough position. At the beginning of today, OPTIC they looked mad. They looked pissed off. They looked like they wanted to get as quickly as possible into the grand finals. And now they're being forced to take a real fight. DRX proving to be a much trickier target than intended. Successful fall. He was in a bit of a sideline position. What is that by Ye? Oh, just as we're talking about the fact he needs to be the tip of the spear, he delivers 2 entry kills like that. Got to see a couple of more moments like that, I think, from El Diablo for a shot of this one, but he has made this round more than winnable for his team. Look at them, all grouped up towards the back of the site. Victor's really the only person playing up close. DRX won the pistol round on Breeze, I think it was. Got beaten straight back. It looks like the same's happening here. And what is the play? How do you maneuver around this one? Losing too many guns. A call has to be made, and Mako just wants to evacuate, wants to get out of there, save the weaponry if they can. Whatever they can. Fragment nade stops them in their tracks. Oh, what? Through the wall? What? Yay. I mean, listen, if there was ever a round for a yay moment, it would have been that one. But that is just ridiculous. Show me a replay of that one. I mean, that is a monstrous round. Replay. Here it is. What is that? It's a great kill, but Zest was already flashed up. It's this one that broke my brain. Yep. I mean, that is so good on the stacks. In the pull. And check this one out. Fully revealed up. Pure prediction. Pure instinct. Oh. Obviously knew where he was just from the highlight, but Ye was just on another level in that. But again, like Fracture. Yeah, I corrected myself, not Breeze, it was Fracture. Where RB was able to get the pistol round win for DRX, and immediately OPTIC responded back. It's happened again here. But that time, on Fracture, it felt like things were very even. Sure. And that could have given OPTIC the lead. In the end, it didn't. Here, OPTIC desperately needed that insane play by Ye to even keep things possible for a comeback. But that is a single solitary lifeline that they can hold on to. DRX do have plenty of timeouts in the back pocket, obviously using the first one. OPTIC already burning both of those. Yeah. OPTIC burned both of their timeouts by, what was it, round 8 or something? Very early on. It's going to give DRX a bit of an advantage to work with, but OPTIC, they're just that kind of team, man. You think they're down and out,
But they have the experience to pull through in tough situations like that, tough scenarios. If Ye can keep it up as well, that kind of form that he showed in that last round, could be looking at a more even map. He's been a superstar for OPTIC this tournament, but not on Jet. Here. We have seen it in the past, however. We know what he's capable of. Yeah. Coming into this round with only a Sheriff. Oh no, he's got a Spectre to work with as well. Just hunting for the one-taps. Respect being shown, and guess what? Even the Jiggle Peak, you're not safe from this guy. That prompts Mako with the hero rifle to double up with Buzz on Catwalk. And Mako's going to re-clear mid. So they're going to have a pretty decent idea that the pivot has gone into B main right now. Na szóval visszatértem, srácok, fürdőszoba szerviz volt. Megcsináltam gyorsan a fürdőszobát, mert ki volt folyva a víz. Mert hogy kifolyik belőle a víz, aztán most meg kellett csinálni, aztán pont most tudtak jönni. Sorry, itt el kellett ugorjak, de szerencsére content az volt, tehát itt tudtátok nézni meg hallgatni, tehát annyira nem lehetett rossz, remélem. Na nézzük, Tourist Guide, itt vagyok, sorry. Igen. Pár heti teljes életmódot élek, szinte minden nap edzi, és figyelsz a kajára, látod a címbe, gondolt, körbenézel, nice. Abba tudnék segíteni, hogy mi ez az L-karnitint, nem találsz azon semmitről már, mint arról, hogy mi is az. Az L-karnitint igazából bárhol beírod a Google-be is, vagy bárhová a weboldalon is tudsz venni, akár ilyen pezsgő tabletta formába, vagy porformába, bármilyen formában, és ott igazából leírja, hogy mibe segít. Ott a weboldalon szerintem biztos megtalálod az infót róla. Ha nem találod meg, írjál Discordon, és akkor szívesen segítek, meg elküldöm neked. Nagyon sok minden van konkrétan, mondom, az Jimby-mes weboldalon. Annyi cucc van, hogy simán egy órán keresztül böngésztem rajta mindent, és alig akartak elfogyni a dolgok. Most jut eszembe amúgy, hogy emetek van egy Jimby-mes linkem, amin lehet látni, hogy én milyen cuccokat vettem. Ugye átváltom nektek arra a képre. Gyere, Jimbim. Jimbim, ja igen, mondjuk nem egy bonyolult link, mert jimbim.com/blywypplays. Van egy ilyen link, és akkor itt, hogyha ezt megnézitek, akkor itt meg tudjátok nézni azt, hogy én miket vettem, vagy mutatni, mik az ilyen kedvenc termékeim. Megküldtem oda a chatre, ott szétnézhettek, ha valakit érdekel. Az első ilyen vásárlási adagommal ezeket vettem. Nagyon fullosak, nagyon fullosak. Volt egy rövid összegzés felül, de ott nem említem, most megvan, köszi. Nice. Királyság. És hogy teljes életmód váltás történt. Milyen dolog lépett be az életedbe, hogy ez kellett valami betegség, vagy csak találtad, hogy erősödni akarsz, vagy fogyni akarsz, vagy hízni akarsz. Közben úgy ott 10 az állás, igazából hozzák a köröket az OPTIC is, a DRX is. Buzz jókor volt, jó helyen, nyomta a gombot és mindenki kapta. Hát ez 1v3 esélytelen, ez annyi volt, falon át is lövik, pont nem lövik át. Bombája van. Lehetetlen volt, nagyon szép ez a izé. Egyik fent, egyik lent, és mind a ketten píkelik és lövik. Nice! 5-11. Hát úgy látjuk, hogy az OPTIC egy picit bealudt, vagy nem tudom mi történt, de hát ezt így 2-2 úgy látszik, hogy menni fogunk tovább. Utolsó pályára. A DRX-nek most tényleg elég agresszív, gyors lett a játéka, és úgy látszik, hogy az OPTIC nem tudja lekövetni. Szép. Hát ugye az DRX-esek bemelegítettek az első két kör alatt. Nem lesz, akkor megyünk Heavenre, a 3 lerakós kedvenc pályánkra. Pörög az Odin. B-n, viszont a bombát, ha megnézzük, elhagyták B-n. Tehát még vissza kell, hogy menjenek. Buzz az eléggé lövi a dolgokat most, még mindig. Aha, épp akartam mondani, hogy az obrot fel kéne venni.
Nem mer tovább tunkolni. Azt hittem sok dárttal fogja kilőni. De ez csak egy Killjoy terelő ulti szerintem. Terelő ulti volt Killjoy-tól, de most viszont, hogy terelő ulti volt, most így ők átment, aha. Dupla terelés, úristen, de szépen csinálják. Nagyon kemény. Gyönyörű volt. Szép volt, szép volt. Igazából csak fogyni akartam, nem vagyok túl sok, csak kicsit meglátszik rajta, bár a fogyásban egészen hadok nem is kell sokat, és én szeretnék az a további cél. Szépen a súlyokkal edzel, súlyoktól nagyon szép izomzatod lehet, és azzal nagyon szépen formásodni is fogsz. Azzal ugye gyönyörűen el lehet érni szerintem a célt, amit szeretnél. De is venned kéne valamit, mert 189 cent vagy, és 69 kg fizikai munkától nem bírsz hízni. Hát ja, nagyon sokat kell karja hozzá kajálni, az egyszer tuti. Az gyönyörű volt, bakker. Az már robban. Az már robban. That's such a beautiful post plan. It feels like Victor's utility to support his teammates on this map is second to none. Hát karja. Fizikai munkától valószínűleg tudhatnál hízni, csak ugye amit híznál, ugye le is dolgozod egyből. Tehát több mint valószínű, hogy a kajádon kellene egy picit variálni. Nem tudom, hogy hányszor eszel egy nap. Tipre szerintem azt mondanám, hogy napi 3-szor eszel. Azt valahogy napi 5-re fel kéne tornázni. És jó minőségű kajákat kéne nyomni. Ha ezt igazából meg tudnád tartani hosszú távon, akkor szerintem simán tudsz hízni. És annyi a lényeg igazából, hogy el is tudsz jutni, edzeni extrába, akkor nagy súllyal kéne kevés ismétlést csinálnod, és akkor biztos, hogy jó lenne. Hú, milyen izomrások pörögnek itt. Akár vehetsz egy kis fehérjét, egy kis tömegnövelőt karja, az biztos, hogy segít. Milyen verseny? Ez Valorant világbajnokság. Back to safety in that 2v3. A rifle in the hands of the Marved. Aggressive positioning was played for. 3v1. Another bite at it. This time able to come away with the goods. Crashes has to play against the recon time. Unlucky. 6-12. Még egy kör a DRX-nek, és akkor jövünk az utcsó pályára. Heavenre. Nagyon kemény bakker, nagyon kemény. Beadta neki szép. Miért nem játszok? Hát mert nem vagyok olyan szinten, hogy Valorant világbajnokságon játszak. These are just the small gaps that OPTIC are leaving in their executes, and DRX are exploiting them. Yeah. Mako played it beautifully there with Frenzy in hand, fully exposed. And it is a shoddy force buy from OPTIC. Na, Tachi, az nagyon jól hangzik. Gratulál hozzá, ügyes vagy. Nagyon király az, Tachi. Így is van. Igazából ennek tényleg annyi a lényege, hogy az ember ne instant akarjon változást, tehát az instant változás, amit elérhetsz, ahhoz 3 hónap kemény munkája kell, kajába és edzésbe. Azt a 3 hónapot kivárod, akkor már bőven látszódni fog a változás, de hát az instant 3 hónap az rengeteg. Mindenki dodge-ol a pal és nem misszel. 26 killje van, te jó Isten! Te jó Isten! Nagyon kemény. DRX's defense has just looked so good here. Their mastery of ascent, the positions that they're playing.
And try as you might, Crashies is not winning this one. The 1v5. What a utility use, and as soon as the wall goes Gyönyörű. down, GG, 2-0, 2-2. Let's go! Most ébrednek fel. Igazából. Nagyon kemény. Utcsó pálya következik. Menjünk az utcsó pályánkra. Hát ez Buzz MVP. Nem tudom, 20 valamennyi tölt. Nagyon durva. Brutál miket ment. Ez... És hírjuk, hogy GG. Jó volt. Csak bejön a tipped a comeback. Hát ez 2-2, ez már nem sokon múlik. Hát ha mondom, ezt lehozza DRX, az nagyon durva, mondom, 2-0-ról ilyen szituba visszajönni. Az eléggé nagy akaraterő, meg minden kell. Kemény, kemény, kemény. Ami számít elmenni, igenis, megcsinálsz ezt a másfél-két óra edzést, és a kajára arra oda kell figyelni, mit teszel. Nagy a kísértés, igen, de neked az életed változott meg, és nem egy dologról beszélünk, úgy veszük. Ez pontosan így van, tehát igazából itt egy dolgot kell mindig szem előtt tartani. Mi a célod? Ha te fogyni szeretnél, akkor minden egyes dolog, amit megeszel és megiszol, számít. Nincs olyan, hogy valami ne számítana. Nem mindegy, hogy azokat a bizonyos kalóriákat te megeszed, vagy megiszod. Tehát ha vizet iszol, azzal nem jön be extra kalória, de hogyha te kólát iszol, Sprite-ot iszol, ezt iszol, azt iszol, azzal a kalóriádat előre meg tudod inni, ami nem olyan jó. Tehát nagyon fontos az, hogy igyál sok vizet, és egyél olyan kajákat, amit éppen szeretnél. Hogyha éppen fogyni szeretnél, akkor egyél minél kevesebbet, de egészséges kajánkat, és edzél mellé sokat, ezáltal több kalóriát égetsz el, kevesebb tápanyagot viszel be, tehát így egyértelmű, hogy fogyni fogsz, meg pont fordítva szeretnél, tízni szeretnél, akkor ugye egyél minél többet, plusz étkezéseket hozzá be a napi rendedbe. Itt igazából ki kell találni egy ilyen szabályt, egy ilyen rendszert, amit tudsz követni, és onnantól kezdve igazából teljesen jól lát a történet. 2-2 sitka, bizony visszajöttek 2-2-re. Nagyon durva. 2-0-ról 2-2-re visszajött a DRX. Szépen visszahozták, bizony. Ezt most valószínű 2-0-nál nem sok mindenki mondta volna azt, hogy ez vissza fog jönni. Biztos vagyok benne, hogy azért erre nem nagyon raktak volna all-int az emberek. Fú, az a füles az elég érdekesen néz ki. Exclusive in-game items with Prime. Nyomjátok. Valorant Champions Tour. Jó kis animációkat, meg grafikákat csináltak erre az izére, a bajnokságra. And I'm back here with Mimi, Bola, and Achilles. We talk about the Korean jet. We saw Ye back on jet, but Mimi, it was the Korean jet that went that came out on top this time. Yeah, OPTIC debut a new composition here. They bring back Ye's jet for the first time since stage 1. And it was not effective. DRX again are just showing their mastery on Ascent. I mean, the scariest that Ye was when he was running around in mid with the sheriff in his hand. That's what I was like, oh boy! But it had nothing to do with the blade storms. It really had not much to do with the jet tech. It was just Ye being Ye. He's got a gun in his hands, but it could have been the chamber. Maybe he would find more value. I don't know. All I know is that, like Durka before him, Ye has fallen before Buzz. Yeah, it felt like they
were going to try to start something there in that second half, but as soon as guns got in their hands, DRX just completely took control again. That was a dominant game. Absolutely dominant. 13-6. MVP-k a jettek. Hát, ja. 16, ott meg 26. Ez kemény. All 5 maps. I mean, what a monstrous performance from Buzz. You see with the 386, but one of the things is this got out of hand for OPTIC really early on. We saw the second timeout be called by Coach Chet, at round 8, I believe, in that first half, and from there was nothing more that he could do. We only saw DRX really call one timeout throughout this because they were just holding the reins the entire way. Yeah, and that was on their defensive half that they were stumbling. I mean, this game was pretty much over from the halftime. When you get 9-3, when you're that dominant on the attack, Ascent's pretty much over. And I think it really speaks to just the mental resiliency of DRX. People categorize these guys as chokers so often, but they're proving time and again that that is not the case, that they can be resilient when series get hard. And these two teams are very familiar with each other, but this is the first time they face each other in a best of 5. Marved was very confident, especially when it comes to OPTIC in a best of 5. He said here, personally, I think the best of 5 is good for us. It's a good warm-up, and we have a lot more leeway and more maps. And also, our map pool is pretty large, so the vetoes usually favors us, Bala. Yeah, surprise, surprise. Marv being confident. I mean, this is him coming in the series, and it feels like it's been the exact opposite of that, right? You said we have time to warm up. DRX is the guys who needed the time to warm up. Now it looks like individually they're just stepping over everybody on OPTIC. And DRX has been showing that through all of their early series where they had really rough starts. They constantly had to go to overtime because they needed that time to warm up. For this series right now. Na nézzük. Heti 4-szer tudsz menni sajnos. Hétfőtől csütörtökig. Péntekenként zenekarba játszol. Szombaton korán zár a terem. Vasárnap pedig zár van, de a 1,5-2 óra megvan. Nice. Én már gyors kaja meg ilyeneket nem is kívánod. Jó kaja úgy, hogy mellette semmit nem csinálsz, nem mozog, de tényleg egészségesen eszem, mert az megváltoztatja teljesen a közérzetet. Hát most nem tudok pontos százalékokat mondani. Valaki azt mondja, hogy 50-50% az edzés meg a kaja, de ez biztos, hogy nem így van. Sokkal több százalék a kaja, mint az edzés. Van, aki azt mondja, hogy 90-10, de mondjuk a kettőnek a között egy ilyen 70-30% a kaja javára. Tehát sokkal többet számít az, hogy mit eszel és mit iszol, mint hogy mit mozogsz. Mindenképp mozogni is kell mellé, azzal tudod segíteni akár a fogyásodat, akár az erősödésedet, formásodást, vagy izmosabb legyen, vagy bármi, de nem mindegy, hogy mit eszel, mikor eszel, és hogy eszel. Szia Bálva, random ilyen beállításokat használok? Felkiáltójel, settings, Valorant és ki a minden, Bence. Nem is semmi extra, very low settings, aztán kész. Amúgy gyors kaját, hát én se tudnám megmondani, hogy mikor ettem utoljára. Hogy őszintén én se kívánom őket, lehet, hogy havi egyszer becsúszik, de én most igazából semmi extrát nem csinálok. Nem is akarok se fogyni, nem is akarok se hízni. Nekem az, ami mostani testalkatom van, tökéletes. Én csak szinten akarom tartani, tehát az teljesen jó nekem. De mondom, én utoljára megnéztem, amikor ettem pizzát, mondom, ilyen február-március környékén ettem, fél éve ettem pizzát, tehát talán annyit akartam mondani tényleg az előbb, hogy nagyon fontos az, hogy mi a célod. Mert hogyha te tényleg fogyni szeretnél, akkor nincs olyan, hogy te most megeszel még egy csokit, meg ott van egy kakaós csig, ott van egy muffin, ott van valami, minden egyes dolog, amit megeszel, számít. Tehát ha neked van egy célod, amit el szeretnél érni, akkor minden harapás számít. Akkor ne egyél plusz egy szelet ilyet, plusz egy szelet olyat, csak egy ilyen, csak egy olyan. Nem éri meg, főleg azért, ha neked van egy célod, akkor nem fogod a célodat elérni, vagy el fogod érni csak sokkal később. Tehát ha valamit kitaláltál, kiterveztél, akkor tartsd ahhoz magad, ne edd meg. Ha meg hízni akarsz, akkor meg egyél minél többet, amennyit tudsz, és akkor meg hízni fogsz. Miért jó very low-ra venni? Hát több az FPS-ed. Minél csúnyább mondhatni a játék, annál kevésbé használja a gépedet, a videókártyádat, minél kevésbé használja a gépedet, annál több lesz az FPS-ed. Minél több az FPS-ed, annál folyamatosabb a játék, annál jobb leszel. Ennyire egyszerű a történet igazából. Nagyon futurisztikusan van felöltözve a csaj. Igen, ezt én is észrevettem. Nagyon fura ruhát adtak rá. Amúgy Tourist Guide, én heti 3-szor járok edzeni. Én hétfőn, szerdán, pénteken járok. Ez is teljesen jó.
most heti 4-szer lejársz, az teljesen perfekt, hétvégén meg akár otthon is tudsz edzeni magadnak valamit, kis kardiót, és akkor az teljesen jó, vagy elmentek túrázni. 5 hónapja edzem, az volt a célod, hogy szákást, 5 hónap alatt mínusz 13 kiló, és királyul látszanak az izmaid, 85 kiló voltam, most 72. Ez nagyon jó hangzik. Very nice. Very nice. Ez tiszta volt itt, csak sokan nyomják így, és nem tudod miért. Ennyi, nyest fej, semmi extra. Ez a dolog mögötte. A Loud az brazil csapat, ugye? Pontosan Sitka, igen. Amit Bajla ír, az is teljes mértékben igaz. Vannak olyan képességek, ami very low grafikán máshogy néz ki, mint ultra grafikán. Ez néha vagy jó, néha meg pont, hogy rossz. Hát én is figyelj, Bloody Hamster, 171 centi vagyok, és mondom, 68-69 kiló. Mi van EU-val? Kiesett már Bendegúz. Az összes EU-s csapat kiesett. 4., 6., 8. helyen. Top 8-ban elvéreztünk. EU csapat már nincsen. Amerikai csapat van, brazil csapat van, és koreai csapat van. Már csak ez a 3 csapat van bent. Ebből a 2-t láthatunk most játszani, 2-2 az állás, aki itt veszít, az a 3. helyen végez, és nyernek $110,000, aki itt nyer, az meg bejut a döntőbe, ha megnyeri 300, a második lesz 150k. És ugye a Loud, az ugye itt van, ők a brazil csapat, ők fogják itt várni a döntőbe a mai meccsnek a nyertesét. Pillanat, egy üzenetet gyorsan meg kell nézni. One thing as well, as we see, DRX is starting on attack here. This is where they started yesterday in that series against FPX. Right. And sure, there was a Viper there, but they did go down 9-3. And I don't expect the same sort of collapse on the next half as well from OPTIC. So if they get that sort of lead, as FPX did, I think it's looking good. Well, it all comes down to this map. 5, one more to decide who moves on to the grand finals against Loud tomorrow. Over to you, Bren and Sideshow. Thank you very much, guys. Yeah, history might be about to be made because, listen, we've never seen a reverse sweep being done on the global stage like this before. Like, DRX are attempting right here, right now, but are up against the resilience, Josh, of the OPTIC Green Wall. Yeah, we've never seen DRX in a grand final on this scale. Neither of these teams have played in a BO5 that went to 5 maps this year. So we are truly in undiscovered territory right now. And both of these teams are writing history as it happens. I think the Death brings up a really good point. DRX, you'd expect them to look better on the defensive side because that's what they dominated on yesterday against FPX. OPTIC, it's the opposite. Despite the fact that their composition looks very defense-sided, they actually won primarily because FNS's attack side calling was beautiful in the game against egyszer. And it is such a punt to go for the Phoenix Killjoy Chamber. Na, el is kezdődik, srácok, az utolsó pálya, Heaven-ön. Na nézzük, good luck, have fun. Kinek szurkolok? Hát Legyen az EU csapatok már kiestek, én az EU csapatoknak szurkoltam volna, itt igazából 2-0 volt az OPTIC-nak, DRX brutál mód visszahozta, eddig annak a csapatnak szurkoltam, akinek annyira nem megy, DRX-nek szurkoltam, visszahozták 2-2-re, most akkor az OPTIC-nak szurkolok, mert nekik nem megy annyira, mert 2-t buktak, de most ülleszik felé lettek, very nice, szép. That's another one of those FNS refuse to lose rounds. His classic is so good. Fejenként 100k? Dehogy fejenként ezt a csapat kapja, azt el kell osztani 5-tel, 6-tal, 7-tel, attól függ, hogy van a szerződés a orggal. Nem fejenként 100k, azt az egész org kapja, amit a csapat kapja. Én most 175 vagyok, 85 kg az a cél, hogy karácsonyra adjál 10-et. Amúgy igazából az, hogy hány kiló vagy, nem feltétlenül számít. Igazából úgyis az számít, hogy milyen a test alkatod, meg a test felépítésed, mert lehet, hogy azt mondom, hogy én 80 kg vagyok tömörizom, valaki meg 80 kg háj vagy zsír, tehát azért nem mindegy, hogy ez milyen az arány. Tehát nem feltétlenül csak a kilókat kell követni.
potential amount of counterplay as well. There's a nano swarm on the common plan position on B. Even one tucked here, which they can here. DRX are looking to see if they can clear this one out, but it's a bit of a corner angle, makes it difficult to do. Not sure if that one was got off there, but still pace inject. Hát ezzel nincsen baj, csak úgy tud az ember fejlődni, hogyha határait feszegeti. Másképp biztos, hogy nem lehet. Gymbeam-es ételkiegészítők hasznosak? Hát figyelj, Guide, én még csak egy hónapja vagyok itt a Gymbeam-nél. Már egy pár dolgot vettem tőlük, amiket eddig vettem, azok teljesen jók. Eddig semmi olyan nem volt, ami nem lett volna jó. Hát eddig nem tudok rá olyat mondani, ami ne tetszene. Tehát érted, ahány ember, annyiféle ízlés, annyiféle test, annyiféle szervezet, hogy működik. Ki kell próbálni. Ha tetszik, nyomatod, ha nem tetszik, leszel egy másik ízbe. De mondom, tehát mindenből van mindenük. Annyi termék van a Gymbeam weboldalon, hogy csak na. Most pont ilyen 60%-os akciók vannak, tehát most a weboldalon szétnéztek, lehet, hogy tök olcsón tudtok vásárolni a cuccokat. Serious read on B right now. Ye was holding with his Marshall and Victor thinking about pushing. They also have all of their killjoy utility here. And Victor's tucked in the corner. I mean, just everything happening around B. Kóddal 60%? Nem, most alapból akciós minden. És az akciós termékekre nem jár kód. Mert mint a kuponkódom arra nem ad extra kedvezményt. Az én 5%-os vagy nem, ja 5%-os kuponkódom, a bLYYY5, az csak azokra a termékekre vonatkozik, amik nem akciósak. De mondom, most ilyen nagy kiárusítás van, most 20-tól 60%-ig le van árazva majdnem minden. Csak a Gymbeam, én azt használom már egy UD, minden, amim tőlük van messze, még a tojásfehérjét is. Very nice, tehát örülök neki, örülök, hogyha tetszik, akkor bLYYY 5-ös kuponkódot, ha használod, olcsóban tudsz vásárolni. Úgy látszik, ez az OPTIC pályája lesz. Elég úgy néz ki, hogy itt ők dominálnak. Mondom, Guide, én 1 órán keresztül úgy elbogaráztam a weboldalon, hogy észre sem vettem, hogy eltelt az idő, mert csak ha megnézed a termék kategóriákat, annyi termék kategória van, olyan széles a skála, és mindegyiken nagyon sok oldal, hogy eszméletlen. Jaj, felébre. Very nice. Pillanat. Itt a görög útat intézzük, itt mindjárt megnézzük, hogy mik történnek itt. Ő meg itt kicsoda. With a tinfoil mental. But a timeout like this, I think, does signify that. It's very early on for some kind of strategic change across the board. Yeah. It has to imply that there's something off about the comms, the way that they're playing. Yeah, I would agree. I think at this point you can't really have too much of a read of how OPTIC are playing. You've only played the pistol round and the bonus round. Yeah. So I think you're right there. And we're going to be heading into DRX on a round where they don't have any guns to play with. So the timeout, if it was strategical, is not going to be for round 4. You're going to be looking towards round 5 when rifles are in the hands of these Korean players. And that's why this round ends up being a really interesting one, because it's mostly about ult orbs. Aztán megvan minden, amit akartam itt gyors válaszolni. Csumirulú, mizu, hogy vagy? Minden tápkieg, forgalmazó jó esztény és való, de a Gymbeam az adott a piacnak a válaszik, az szinte utánozhatatlan. Brutál sok termék van. Nagyon széles ízvilággal, meg mondom, amit eddig vettem, azok mind fullosak voltak. Jók is voltak, finomak is voltak. Vannak ilyen egészséges nasik, mit tudom én, mandula, vagy protein chips, vagy ilyen kis vegan snackek. Teljesen jó, teljesen jó. Velem mizu? Így nyomatjuk a Valorant világbajnokságnak az alsóági döntőjét, aztán meg megyünk lolozni. Ez a terv a mai napra. 1-2-ig fog pörögni a stream. Jó lesz, meg jó is minden.
Going to Victor, has to start using those flashes though to try and push this back. How has Buzz got that? Crash is removed from the fight, another flash blade, a curveball. De pörögnek azok a flashek, de nem jön össze. Összes flash kiment, mindenki vak volt, de lőni nem tudtak le senkit. Ez most unlucky, DRX lehozta valószínűleg az első körét. Hoppá! Nem biztos. TP play there. Moves back though. 2 rifles in their hands. Josh comes down to this. Mako trying to reposition. Smoke laid down and he is in trouble. Bit of spam, a bit of fire. 2v2. They made their way out of the smoke. Covering it, not watching it. Off to the side, a spray down. And you gotta have confidence in these scenarios because time is running so low. Yeah, you're trying to take the fight. A spray, and what a shot found. Hát ezt igazából nem a DRX hozta le, hanem az OPTIC bukta el. Összes emberbe vakították szerintem, de nem pusolták le őket. Neked a tojás fehér, amikor még láttad, mondod, el nem hiszed, mindig több fehérjét teszek, mint sárgát, és gyűlölöd szétszedni, és még az is kapható náluk. Az kemény. Az kemény. His teammates were holding the right side of the box, but he just never chose the timing to fight. Way too scared from Victor there. Igen. Twitchkon San Diego. Kis San Diego-s Twitchkon. Mindenki csőva. Mennyi flash, te jó Isten. Úristen. Hát a Buzz az nem fél semmitől, az úgy agrózik, mint a fene. Ez meg milyen Omen ulti volt? Hát éveszem meg senkit rendben, mert nem tojásba lesz a csak fehérje. Igen. Nem mondod komolyan. Egy HP-val. Mit lőtt RB barát? De kemény volt. Le fog bukni, hogy hátulról jön. Nem, a csapdától, szerencséje volt. Timing is everything. What? Zest in the corner. He's low enough. Ye could find one shot to turn it into the 1v1, and he gets the right read. Doesn't hope to pick up the Ucsónak egy HP-je van itt, azért megindul. Egy HP-val, 4-et öl, vágod? Az nagyon kemény. Replay! Mutassák a replayt. Mi volt ez? Oda néz. Úristen! Jó, hát ez jó, hogy felrobbannak. Nagyon kemény. DRX most nagyon beindul. OPTIC az ilyen érdekes vásárlásuk van, mert van 2 pisztolyos, egy Phantom, egy Vandal, meg egy Stinger. Nem tudom, hogy ebből mi lesz. Hogy ezt mondja a Caster is. It's a half buy though, and OPTIC have been dangerous on these rounds. Victor, back to the side now. That's the flash. Gonna be using it. Great timing of it, but weapon just not quite good enough. In fact, look at this. Buzz expertly moving away around his own smoke. Hogy lehet ilyen jó játszani Jettel? One after the other. And Zest covering for FNS as well. Jettel izomból bemész a világ végére. Aztán meg ölsz 2-t és kimész. 1v5 hozható Bari, hajrá! Se néz senki.
Ez leves. Showcasing it just a little bit, but in a 1v4, 4 players ready to deny the spike. And all the post-plant utility, aftershock into the corner, another nano swarm. Ye realizes you've got to give this one up. And what a recovery of this half. 3-3. So far. 3 rounds in a row from OPTIC, and they should have been ready to go up to 4. Csumi Orsz elfelé, Ali. Szalvi, és ha visszanézed, az én meccsemet tudtam, hogy egy report, akkor egy rendot. Yes. Konkrétan. Konkrétan. Elég izgi lesz a vége, nagyon szoros, de Buzz az 2 meccs kellett neki, hogy felébredjen, és most nem nagyon van ellenfele. Hogy tud ennyit rágózni a gyerek? Pont a izé... Watchparty felirat kitakarja, de hát én már 1 órát rágózok, befájdult tőle a fejem a gyerek, nem 5 órája rágózik. Nektek ha rágóztok, nem szokott befájdulni a fejetek? Én mindig befájdul a fejem a rágótól, nem tudom miért. Smurfel a VB-n? Hát konkrétan. Állkapcsot fárad el, neked azért unod meg. Én ilyes leszek tőle 1 óra után, neked is az állkapcsod. Buzz gyakorlatilag letöröl mindenkit, yes. Buzz most bealudt egy picit. Hát, csukott szemmel is nyomja. De amúgy a Buzz 3-6-ban van, nem is értem, hogy az úgy mi. Az előző körben csinált extra play-t, amúgy nem. RB-nél van 9 kill. Na go! Az ott Jájnak jó lesz. Így nem, mert... Hát... Hát nem tudom... Hát itt mit csinálsz ez ellen? Egy jet bedessel, de be vagy flash-elve, stunolva, lefogva, charge-olva, reveal-elve. Hát ezért nem lehet semmit csinálni. Goodbye, good night. Ez ennyi volt. 10 szek alatt véget ért a körje. Ultra brutál volt, amit itt most láthattunk. Let's go DRX! Azt nyomják. Biztos idegölő 2-0-ről 2-2-n szenvedni? Ne is mondd. Szenvedhetnek, mint a fene, azt tuti. Pedig pont, hogy nem szabad ilyenkor még feladni. Mert ez még nyerhető, de hát... Azért fejbe elég nagy mentál sztori ez. Vagy nem tudom, hogy ennyire vannak hozzászokva az ilyen hosszú B5-ös meccsekhez, de hát... Breach ulti, ilyen flash, olyan flash, minden flash. Just sets up both of those kills immaculately. Yeah. And that's already after Ye has been pushed off his aggressive C long line by the Haunt. So every piece of the utility so precise with the coming out from. Nagyon fontos, hogy azokat a spelleket hogy nyomod el, hova nyomod el. Hogy tudták így visszalőni azt a Phoenixet? What? Ezt keményen visszalőtték. Ezt keményen visszalőtték. Az ott first blood, figyelt. 3, 2. Omen izé. Füstözget egyet. Csívakon is lekeni. Woo! Jó ulti. Jó korment be. Kettő V1. Nézzük, Stax lehozza 1v2-be. Omen jó helyre megy, ez jó pick lesz. A timing. Az most a OPTIC-nak kedvezett. 4-4, jó. Legszoros a történet. 2-2-4-4, oké.
I think I've got to give credit to Victor here too, though, because he had the narrowest of timings to be able to disrupt this push. And even though he does get caught afterwards, it is important that you continue to apply the pressure there, because Ye is trying to escape. So he needs someone to intercede on his behalf, and that was Victor. So now you've got barely any ultimates in play, and yet a very decisive gun round at 4-4. Big fight over the A lobby happening right here. Yeah, a lot of players grouped up. Prowler's going to be lashing into a common position. They know that Mako, the most likely candidate for who actually teleported to cut it across. It was a seize over the top, I think, that they wanted to maybe make a play off of, but there was nothing else to try and combo with it. Yeah, they could have gone for a seize hot hands, but frankly, it wouldn't matter anyway. Mako had already evacuated. Yeah. I like the way that Marv is taking deep positions on C. Nézzük azt a berobbanást. Ajaj. Nem jön be mindig, nem jön be mindig. Pont nem lett a bomba lerakva. Kellett, kellett. 1v4. 1v4. And RB not allowed to play. No. That flash gets Ye onto the line. Every connect is being watched as well. Oh my word. Ezt kapta, 10 HP maradt, de hát Ye nem misszel azzal a VP-vel. Itt már nem is nagyon misszelhetnek, mert akkor bukó várja a történet. On only one instance of both these teams playing Haven so far at Chaps, this would be the weaker side for both teams. I love the way that Crashy's played that though. Last time, ez kellett az a bepussolás, vagy a bombást lelője. and so this time he tucks really deep in the corner, where he can try to punish Buzz. And then once he realizes mindegyik szétveri az asztalt, hihetetlen. Gyors szünetet is kérnek, mielőtt még ezért leboxolják. Vagy pont, hogy most kimennek boxzsákot, szétverik, aztán jönnek vissza. Őt mondtam, hogy Valorantos pulcsi rajta, meg arra még a mezét felvette. Biztos, hogy fázós gyerek. Hújjaj! Yeah, there is not too much time. But again, DRX just want to rack up as many as they can right here. I think though, you got a great point. With the way that OPTIC played their attack side on this map before, all around FNS's IGLing, that feels like a side where you would want to get Tomi's input. You're leaving your players pretty much on an island, I think, honestly, when it comes to that second half of this map here. Minden két csapat meg tudta még venni a fegyókat. Az OPTIC bukja, akkor ők még tudnak venni még egyet, viszont a DRX bukja, akkor ők nem fognak tudni vásárolni. Vagy hát, nem tudom, de még ők, itt ők is, még egy körük biztos lesz fegyó. Még a körbe is lesz. Utána meg majdnem véget ér. Egy jet ultink van egyedül, DRX oldalon. Biztos többi az messzi van. Ez jó volt. Az is jó volt. Szép dupla volt. Move back onto the angles, but Ye already repositioned up to heaven. Smoked off though, and now the paranoia cuts its way through, and Victor was left alone, but Mark nice. At the back of the site could be the hero. And nice. Trademark at their feet, the slow field not enough. And a spray down. Nem vissza, csak a fejes. Csak a fejes, gyönyörű. Szép tripla. 6-4, jó, ezt 8-4-re OPTIC lehozza, akkor az ott lehet, hogy meg is van. Jó, az a dupla. If you look at the kill feed right before he gets the collat, Crashy's died. Crashy's was trying to go for a reclear of short, using Marv. Ez majdnem tripla lett, what? And if Ye only gets one or if he gets zero there, the DRX are just going to flood into the A site and Marv isn't ready. Victor would be caught. It would be a disaster. Marvnak a triple keyet nem is mutatják, kajak. Hogy lehet az? DRX though are kind of winning these A lobby battles. Marv set up for another paranoia, but chooses not to go for it off the rip. We've seen Victor in this position before, but he didn't get challenged. Look at how much of a gap there is as well between the presence in the middle of Itt jó buli lesz hosszún. OPTIC nowhere near, there's no utility. Yeah, but the triple up. Aha, visszavolkolnak. Betrappolnak, aztán vissza. Ez a flash aztán ki fog jönni. És ez le is van infózva.
Ugye lesz infózva, hogy okiáról visszavolkolnak. Aha, és pont ezért mennek vissza izére. Pont ezért mennek vissza ára. Az kemény. De jó. Az a durva, hogy mi ezt így látjuk kívülről, hogy mi történik, ők ezt nem látják, és még így is jól csinálják. Keresi Szoc spamelte, hogy itt vannak. Bakker. Az igen. Hát az kemény. Jó, hát 1v2. Van ultia, de bombája nincs. Ez leves. Ez leves. Hát Katóta szerintem adja magát, egyértelmű, ha a csapattagokat látod, de gondolom látod őket, nem? Vagy nem tudod? AK, Paresz, Fejes, Eniver és én. Melyiket nem tudod, hogy hova megy? Melyik rolt vagy lént? Mi van itt? Hát nem tudom, Gergő, brutál. Brutál körök mennek itt. 7-4 utcsó kör, Omen ulti van, OPTIC-nál meg Killjoy ulti, a DRX-nél meg minden ulti van a féden kívül. Hát itt most lehet a bridge-e berobbannak C-re. AK-t és engem tudsz. Paresz az Magyarország egyik legjobb junglere. Fejes az egyik legjobb Nasuszosa. És Eniver a supportom. 8-4. Good half. DRX lett elfáradt az előző kettőbe, OPTIC meg most élet újra. 14-14, már most nagyon meglevi. Jé, az mindig meglevi. 14-5-ben vannak, az mondjuk az a kemény. Nem is értettem, Buzz miért nem nézett oda. Paresz jobb jungle, mint AK. Paresz az a jungler main. Persze, hogy jobb. AK az mides. Az egy dolog, hogy mostanában jungle-t játszik szívesebben, de azért minden nőtt fel. Let's go, OPTIC! Vagy nyomják áttérbe. Jó, amíg most szünet van, kiugrok. Most dob egyszer később. Yeah, it could have been 9-3 again for OPTIC in the lead, and they would have had to pull off yet another miracle run. 8-4 though, still a little bit rough around the edges here for DRX. Things really falling apart at the back end, and as Brendan was mentioning, now no timeouts, but RB has been a big bright spot for the team so far. This is the guy who has the pressure on him. Last time they were in a decider game, he stepped up at the final hour. He's doing that again, but has it been enough? Yeah, and it's actually as well Finesse who's doing really good stuff on the killjoy on the other side. This is where I thought it might turn for DRX, because they got 3 rounds after this thrifty win with a couple of sheriffs, just pushing the back of sight. And we could have seen definitely a little bit more of a snowball off of this, but you can tell DRX is still here no matter what. No matter if the half is 8-4, no matter if OPTIC's in the lead, it's still very much doable for both sides. Yeah, it's not a great position to be in here if you're DRX. You don't want to have to make another crazy run back like you did just yesterday in this position, but we do know that their defensive protocols, the setups that they have on the defender side of this map are incredible. And on the other side of things, as we look ahead towards the second half, there have been some questions around this attack side for OPTIC, and previously it was surprisingly good when they played with Victor on this Phoenix. He was getting really aggressive, finding these deep positions, but I think the biggest thing for DRX to do is shut this Phoenix down early. Have Buzz playing on those long angles. Don't let him have that gap close, because without that dive agent, OPTIC can sometimes struggle to get into those close situations where this composition does thrive. Yeah, I mean, you saw a lot of times where Victor's getting up close, being able to flash and get Ye on angles. That's very much more difficult to do on this attack side. The resiliency has been great from DRX thus far, but they have to find it within themselves for another comeback if they want to complete this reverse sweep. Yeah, well, OPTIC also, they are on the verge of heading to yet another grand final. Sideshow and Brand, let's see if they can close this one out. The veteran presence of OPTIC definitely rearing its head here in the final map here of our lower finals, but all questions of the mental blocks, the obstacles that DRX have faced throughout their entire lifeline in VCT
Múltkor streamben azt mondtak, az X mindezni fog. Nice. Hajrá, nyomasson. Amíg nyer vele engem, aztán nem zavar. Na és Dandom? Hát, iMagic Face, ő nincs itt, tehát... róla nem tudnak mit mondani. Ő nincs benne a csapatban, ő nem indult. Pörgött a Prefire, de nem jön össze. 8-4, OPTIC támad, DRX véd. Moments away from it now. Time is being burnt down to a crisp here with a minute remaining. Still no signs of OPTIC really making a concrete decision on which side they want to land on. Both of the fades were having a jiggle peak battle over at A-long. And Zest... Csumi Ádám, hali Ali. Minság, hogy vagy? Most már nagyon fogynak a körök, DRX-nek kötelező az első kört lehozni. Be kell, hogy védje. De nagyon megeszik. Brutál megették. Brutál megették. Mindenki ment ára, úgyhogy szén vannak. OPTIC nagyon szépen csinálták. They've got such a massive ask ahead of them. No more utility. It has to come down to the fights being taken. Kemény. 3v4. 3v3. Pushing inside of the smoke. Maybe overstepping himself just a tad. A reflank in play here by FNS. Has to try and make some mark. The horn over the top. DRX. They seem to be just barreling their way through, and FNS is now found out. He's now known. But survived the classics, missing in the shots. Megkérdezem, hogy ezt a DRX hogy hozta le. Elképzelni nem tudom, de nagyon szépen lehozták. Very nice. GG. Valami jó fejű reportfilét tudok enni elsőnek? Persze Ádám, Discordon írjál, és akkor tudok neked küldeni Jimmy-mes oldalról linkeket. Írja Discordon a chat szobába, aztán majd küldök. Ki nyer szerintem? Hát... DRX a 2-0 után megpihent, de most igazán látszik, hogy ez most az ő pályájuk. Szerintem védeni nagyon jól védtek. Azt, hogy fognak támadni, nem tudom. Most kiderül, de hát most ugye ezen a körön is nagyon sok fog múlni, hogy ezt a half-byte meg tudja nyerni az OPTIC, de mondjuk nem vettek full semmit, tehát ez valószínűleg 8-at a DRX-nek. Hát nem egyszerű, nem egyszerű. Hát, nehéz megmondani, mert ugye 2-0-ra vezetett az OPTIC, aztán ugye mentál előnyben van most a DRX, de most meg pont, hogy az OPTIC vezet. Kettő, egy. 1v1. 4 kills for him, and a Red Bull clutch is an instant response, an instant answer back. Azért az OPTIC az elején egy motiváció, hogy egy ilyen kört lehoznak. Az elég kemény. Very nice. Fordítva mondtam a DRX is az OPTIC-et, azt mondtad, hogy a DRX jól védett? Igen, fordítva van. I am the best, azt mondja. Hát van benne valami. DRX nézzétek meg. 4 klasszik, 1 shorty. Az igen. Még ezzel a fegyverrel nem tudok lőni. Mard most nagyot ment, ő az optikus Omen. Ezzel a bulldoggal ilyeneket lőni, hát igen. Úgy Frenzivel közelre nagyon lehet darálni. Az nagyon jó. C-n itt eléggé. Hopp! Igen, meg kell lódulni. Egy szép bódítás. Mindenki be van kábulva. Aha, és ez volt a terelés. Viszont Jet nagyon jó helyen van. Buzz. Szóval nem ára mennek vissza, hanem a garázsba, vagy mi lesz itt? Egy B-re? B-re mennek vissza.
Ujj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 j
Ez nem kérdés, hogy 10-5 az állás. Klasszikkal olyan világ végére lőni mondjuk azért kemény. 1v4, hát bazd. Van szó, valami fegyót akar lőni. Nem biztos, hogy fog tudni. Nem hiszem, hogy a Chamber ide kitolja, mondjuk a Chamber biztos, hogy hallja. Hát don't know. You go through the elation of winning the pistol and believing that it's doable to despair. To getting it ripped away from you. De with no more time kapolgatnak ide. Make the most of it to try and settle the nerves. Oh, and Nemo has been found. Kis pixelt, hogy észrevette, lol. Kemény. Look like they are once again carving their spot in the history books. Kis gatyája, vagy nem tudom milyen kilógott. Jetnek. 10-5. Opticnak ugye fullos vásárlása van, a DRX-nek ugyanúgy fullos vásárlása van. Ha a DRX ezt elbukja, akkor nincsen pénzük megint, ami azt jelenti, hogy 12-5. Ezt a DRX-nek kötelező lehozni, ha ezt elbukta, akkor véget ért a dal, ezt csak most mondom nektek. Nézzük az Optic mit talált ki erre a körre. Bombát eldobták, még sehová sem akarnak menni. Terelnek C-n, lövöldöznek C-n, lövöldöznek garázs előtt, egy tartja át. C-re elég erőteljesen be akarnak menni. Garázsból is akarják pusolni a dolgokat. Konkrétan minden helyen nyomogatják a spelleket. Viszont a C lesz a legvalidabb. Mindig ezt csinálják, az első kontaktig ott vannak C-n, és akkor utána rotálnak át. Viszont áll most... akartam mondani, hogy ez pont jó lesz. Ne! Szerintem elbukja. Gyönyörű! Nagyon szép. Ezt ennél jobban nem csinálták volna meg. A lehető legjobbkor csinálták ezt így. Nagyon szép. Igen. Ezt konkrétan így kellett csinálni. Ennél szebben nem csinálta volna. Ezt el kellett, hogy engedje. Ezt el kellett, hogy engedje ott. Nagyon szép. De ugye ez nem volt egyszerű, de ez csak összejött. Ha ezt elbukták volna, ott véget érne a dal. Ja. Így most még életben vannak egy kicsit. Optic kért egy szünetet, hogy nyerjék meg ezt a pár kört. Hú! Kemény. Kemény, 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 kemény. Szerintetek vissza tudja hozni a DRX? A team that has fought back in many moments at Champions. A team that's really battled and overcome their own demons and has been able to shut down the devil himself on the other side of things too. You're facing a team that has grit, and it's going to take everything from OPTIC to close this out. They've been pushed to the limit. Now heading into map 5 here. The timeout obviously signaling that OPTIC, they don't want to let this lead slip away from them. Crashes and Victor have massive ultimates here. They've struggled to get Victor into the game and find him opportunities to use his run it back. But when they can set the pace, perhaps they can come up with a game plan here. RB with an extremely similar defensive setup to what FNS himself was using. We've got some classic A lobby control. Optics. Na nézzük azt a nagyon fontos szünet utáni kört. Bepörög a Phoenix ulti. Mindenki elmenekült. És ami nagyon durva fake ulti volt, B-re beszaladt. És a C-re mennek, szevazotja.
Ready to hold his teammates back. There is no trade in action, but maybe Ye can be once more the difference maker. 3v4. Pushed across, Arby getting no sound. Gyönyörű. Over the top. Stax wants to make the moves for them. Swinging down. It's just up to Victor. Ez jó lesz, ez jó lesz. Úristen, ez nagyon kemény. Ha most 2-2-re visszahozzák, meg overtime-ba tovább mennek, azért az nagyon beteg lenne. De simán bennem a pakliban, mert az Opticnak ugye megint nincs pénze. Dezerteket tudnak csak venni, tehát ez mondhatni 10-8 lesz az állás. Ez nagyon hajszál meccs. Hajszál amúgy mind a két csapatnak a történet. Choosing a completely different and non-complementary angle to hold. And they just couldn't clear backside at all. Made it far too easy. Az tuti yourself, egy 6-os overtime, az nagyon kemény lenne itt Bakker. Hát nézzük Optic, a kis Frenzy, Stinger, Desert, van egy Phantom, meg egy klasszik. Elultizott a izé? Nem hiszem, hogy elultizott volna egy EVP-re. Most csak a DRX-nek kell nyomni a dolgokat, hogy a DRX-nél Omen ulti, Fade ulti, Kill, Joy ulti ott van, Marv 29-ben van. Az mondjuk azért kemény. Make the right call, he had great information. Our attack side was always making sure that they filled in any sort of gaps in defensive protocols. The spike is heading its way towards B right now. Yeah, it's another fake. It's another fake. I mean, FNS is just full of them, but it's the execution, not the macro, that's been the problem. Victor needs to do some damage here with one kill. Peak kört nyomnak ára, és lelövik az embereket. B-ről jönnek ide át az emberek, vágod? Úristen, mi történik itt? Mi történik itt? Hogy lehet, hogy ilyen ekót hoznak le? És túléli mind, vágod? Ez para. Ez para. Hát ezt tanítani kellene ezt a kört, hogy itt mi történt, hallod? It felt like a fake, but then as soon as Victor and Crashy start to get value, FNS calls, okay, let's milyen izé, felbontásba játszik a Bari. this finish A. Our A fake is working too well. And now the pressure back upon DRX. The squeeze that they felt in game there on A, now playing out within their mental realm as well. Karja még azért odébb van az. Ekkor volt itt, mi történt? Hát ez az. Ekkor kör volt itt, mi történt? Ugyanezt mondom én is. Mert nem értem, hogy mi történt. Az... 2 VP. Nézzük ki a VP. Hát. Ez a timing! Bum. Hihetetlen. Húha! Battling back, man, battling back. Enormous help by Stax there. And now Marv's in a mad Futnak vissza C-re. Futnak vissza C-re. 2v4. Optic, nézzük, hogy hozza le. Ultiuk nincsen. Egy füstje van, meg egy teleportja az Omennek. Igazából nagyon jól ridelik a pályát, mert üres az egész. Szóval bomba nálad van Omen, mielőtt még nagyon kimész. Bombával miért ment oda ki, nem értem. Who expects a bucket to be there? And now Ye left in a 1v4. Ez ennyi volt. VP-t bukja, vagy nem bukja? Jó. DRX akkor ezt most visszahozza egy kicsit. Viszont az Optic lehozta az Echo-t, azért bőven van még pénzük. Marv gets a swing out there, and FNS just walks into the angle. There's some serious comm problem happening there. They knew that the operator was posted. Maybe just assumed the buzz was left, but
Ilyen fejet vágott a Pali. Jó Istenem. Hát ki is fentette volna a jadát, ott 1v4-ben még elég sok idő lett volna rá. Azt, hogy jobban járt volna, aki ment ide. Volt rá pénze, megvette kiskevóval megint. 3, 2, 1. Ja, ott fal van. Ott fal van. Bétel, kalával lövöldözik. Wait a second. There's a flash pre-fire buzz. Not rewarded, but this reposition of Zest again. Zest jó poziban van, de ott megint látszódni fog a izéje. Fegyúja, nem? Now they've got to know. You've got to be kidding me. Nem mondod komolyan. Mász fel a fejére, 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 mász fel a fejére. Kiesett a PRX? Igen. Jajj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 aj, de miért lőtted magad ilyen hamar? Így, bakker, ott egy kicsit vár volna. Nagyon picit kellett volna várni. Mindenki elment volna ott, mindenki. It's a lockdown that was placed down a little bit prior as well with that A lobby control. It feels like DRX are not biting him because look at this positioning. Mako, he's still here, still waiting, and the half clear is not good enough. What a trade! A trade-off. And Marv is going to be making his moves now towards it. But where is the time? Where is the spike going to land? A Breach ulti mekkora izé volt. Úristen, mi történik itt? Jaj! Hadd ezt lekövetni. Össze-vissza mindenki mindenhova, és mégis működik. Egy véket, el ne bukjátok! Úristen! 11-9! 11-9! Úristen! És tudjátok mi a jó ebbe? Nincs pénze az OPTIC-nak. Nincs pénze az OPTIC-nak. Hát ez döntőnek, ennél jobbat nem kívánhat az ember. Mármint, hogy nem döntőnek, alsóági döntőnek. Holnap lesz a döntő, de ez, hogy 2-0, a 2-2 itt is felhozzák. Az nagyon kemény. Az nagyon kemény. Omen ulti van itt. Ott meg Jet és Fade ulti. Most bárcsak láthattunk volna valami Fade lefogós. Never count OPTIC out! Second time's a charm, but Buzz still looking down the angle, and he wants a little bit more. Shorty has to be... Aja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 j, Shorty. Mindenki kifogy. Mi történik itt? Afta! Stingerrel. Mi van? Fel se fogom, hallod? Úristen, milyen körök vannak itt, hallod? Ez nagyon durva. Nagyon durva itt minden, ami itt. Victor's Phoenix on these AXXs. I would be very tempted if I was OPTIC to try and lean into that. The fast tempo is almost working on the half. Hát ez olyan kemény, hallod? Na, Omen ulti, Phoenix ulti, ahova megy be az OPTIC. Azzal tudja, hogy be kell, hogy menjenek most valahova. Because he was able to get those 4 kills on the half-buy round. Back to back. And another thing for DRX to keep in the back of their minds, Marv has the ult and the spike. He can go anywhere, fake anything. Possibly a play being made though. Into Garage, I'll be playing the anti-flash. Aftershock into the nanoswarm there. Clears the corner, now Victor wants to make the play, make the moves, running forward. Csövök. Bit of a spray down does not come up with the goods. Hogy menekülnek vissza hátra. Egyet csak el tudott vinni. Ez most lehet, hogy jó az OPTIC-nak. 3v2. Egy HP. Még nincsen bomba, és visszamennek. Ez jó lehet, ez jó lehet. Ez nagyon jó lehet a Phoenixnek. Igen. Szépen csinálták meg ezt azért. Bár nem hiszem, ez nagyon durva, hogy honnan kijönnek. Tehát bent voltak C-n. Lerakhattak volna a bombát, és C-ről, úgyhogy övék jelen, akkor onnan rotálnak át A-ra. Csak azért, mert a Phoenix egy olyan poziba van.
12-10. DRX. Meg kell húzni a váratlan, de nincsen pénzük. Nincsen pénze a DRX-nek. Ajjajjajjajjaj. Nincsen pénzük. Ekót már hozott le az OPTIC így. A DRX-nek most nagyon kell ez. Shotikkal, bármivel be kell, hogy álljanak oda. Hát, hajrá! Phoenix ulti kijött, az Omen ulti bent van még. Nézzük, Omen ulti mit csinál. Az OPTIC-nál semmit, rásolnak előre. Van egy Breach ulti a DRX-be, az nagyon fontos. Ez egy nagyon fontos történet lesz. Ahogy látom, a DRX nagyon szépen mondtam, passzívan tartja az egészet. Nem tolja ki senki. A very shoddy buy. It feels like towards the end of this map, towards the end of this series, FNS, whatever the calls might be, it's pushing and pulling, and DRX struggling. Egész sokan ott összegyűltek a C meg a B környékén, ott a garázs kijáratot tartják le, de mennek vissza A-ra. Báznak Spectre-je van, azzal sok mindenre nem megy, és az Omen ulti bemegy Heavenbe. Aha, aha, aha! Az mondjuk azért nem volt egy rossz történet. És viszont ára fognak jönni, ára fognak jönni. Hogy kiszedik az embereket minden egyes spotból? Hát... Viktor megszaladt. Jön a Breach ulti, de nem követik le, senki nem követi le. Viktor. OPTIC win. OPTIC win. 1v5. Szegény gyerek. Szegény gyerek. Fú. 2-0-ról 2-2-re visszajöttek, és egy ilyen utolsó pálya. Hát azért ez nagyon kemény volt. Nagyon kicentizték. Szép munka. GG. OPTIC és Loud döntő lesz holnap 4 órakor. Ez nagyon kemény alsóág volt, azt tuti, alsóági döntő. 1, 2, 3, OPTIC jó volt. Na nézd itt a Viktor double. Bakker. Viktornak ott nagyon beadta. Ott nagyon beadta. Kemény. Kemény. Final shot just before 2023 to try and get that second title under their belt. They've been pushed to the limits. They've been hardened in situations, but looking like they want to take the fight straight to Loud. Make another attempt for that crown. Out of the 5 events that they have played with Yay, they've made 3 grand finals. The most so far in VCT. Kimennek a fanokhoz. Definitely the most consistent roster in Valorant. Szevasztok, itt vagyunk, mi vagyunk a nyertesek. Ökölpacsi mindenkivel. Ez ami menő lehet. 1000 ember ott szurkol nektek. Killjoy cosplay, find me. Nobody knows really what the Dawn will bring, but today these 5 players, they stand together as really the greatest team in VCT history. Tomorrow they've got a chance at another trophy and another record to see whether they can be our first repeat winners in Valorant. That is the question that Loud will have to answer. DRX, crowd chanting the team name. GG. Szép volt, srácok. Harmadik hely se rossz. Nagyon nagy comebacket toltak azért így is 2-2-re. Legvégén egy pici hiányzott, az pont nem jött össze nekik. Nézzük, mit tripléjeznek nekünk. Ez a kör, ami itt volt, nem is értettem azt a klasszikus történetet. Nagyon durva lövések voltak itt, bakker. Hát ezt se fogtam fel, hogy ez mi volt. Ez is mi volt, 1 HP-val 4-et lőni majdnem.
at being definitively the best team heading into 2023. Loud awaits. Jók ezek a Watchparty-s kamerás bevágások, nem értem, hogy miért egy kaputelefonnal veszik fel őket. Ez is kemény volt itt Echo-t lehozni. Hát amúgy ez az Echo, azon az Echo nyerték meg a meccset. Az nagyon sokat számítottak nekik. Korea Watchparty 5 pixellel. Nem tudom 2022-ben hogy tudnak ilyen felbontást csinálni. A legrosszabb iPhone-nal is jobb izét tudnának csinálni. Felvételt. Azt, ahogy lecsapta a füles. Lecsapja a füles, meg izé fülest is kitépi. Hú, ez kemény volt. Weight is off their shoulders as they look forwards to tomorrow, one of the biggest matches of their lives. Still upcoming, of course, that grand finals is yet to be played. And my word, what a way to put a cap on the 2022 season. Azt kell, hogy mondjam. Véget ért az alsóági döntő. OPTIC 3-2-re nyert. Nagyon kemény volt. És akkor itt van, befrissítjük, és akkor a Loud és az OPTIC Gaming fog játszani egymással. Ami azért érdekes, mert ők egy csoportban voltak. És a Loud és az OPTIC Gaming 2-1-re nyert az OPTIC. Tehát a Loud az egyszer kapott ki, végig veretlen volt, egyszer kapott ki akkor is az OPTIC-tól. Mármint, hogy úgy egyszer nagyon. Tehát, hogy 2 pályán kapott ki a Loud, és mind a kétszer az OPTIC-tól. Aztán már 2-0-ra elverték őket. Itt melyik pályákon játszottak? Breeze, Fracture, Pearl. Itt pedig Bind, Askent. Hát kíváncsi vagyok holnap. Igazából 5 pálya lesz. Tehát valószínű igazából ezek a pályák lesznek, amiket itt játszottak. Hát kíváncsi vagyok, hogy mi lesz, mert azért itt mennyire volt szoros a meccs. 7-13, igen. Itt pedig ott szoros, meg kevésbé szoros. Kemény. Kemény. Hát ők harmadjára fognak most egymás ellen játszani. Azért ez durva. 2-1, itt 2-0, és akkor most nézzük egy BO5-öt itt a végén. Az tényleg kemény fiú lesz. Kemény fiú lesz itt. Jaj, srácok. Ez volt itt a Valorant Watchparty. Leállítom a streamet és jövök vissza. Csak újra kell indítani, igazából semmi extra. Újraindítom és jövök vissza és lolozunk tovább, jó? Tehát nem menjetek sehova. Újraindítom a streamet és nyomatjuk a LOL-t. Csak le kell, hogy állítsam, és akkor egyből visszanyomjuk. Oké, ez bezár. Át kell írni a stream címét, hogy League of Legends egyszer. És akkor a másik pedig az, hogy OTP Gin kérdőjel. Ez lesz a következő streamnek a címe. Jó, amelyek sem vagyok vissza, egyszek.